in the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you. In the sky, gazing far into the night. I raise my hand to the fire, but it's no use, 'cause you can't stop it from shining through. It's true, baby, let the light shine through. If you believe it's true, baby, won't you let the light shine through for you.
Hát még jó, kedves Miklós, hiszen ez egy új 12 órás live. Üdvözlök mindenkit, kedves Norvég, Anna. És igen, sok mindenben máshogy fogjuk csinálni ezt a végigjátszást, mint az előzőt. Például egy-két döntésünk teljesen más lesz, de ezen kívül megpróbáltam valami teljesen más fegyverzettel menni. Mit szóltok hozzá? Igen, igen. Én is bízom benne. Ugye itt kezdjük, ami ugye a legutolsó pálya. És hát ugye azt is tudjuk, hogy itt nem a fő karakterünk vagyunk, hanem a pappal. Igen. Nem figyeltem eléggé. We'll get anointed after the battles are hands. With booze. Get ready! Harry ilyenkor már úton van. Meg kéne próbálni a dupla fegyveres, dupla kezes, kétkezes fegyvereket. Arra gondoltam. Jó. Oké. Kicsit talán egy kicsit jobban fog menni a dolog.
Igen, várjál, viszont azt meg lehetne csinálni, hogy a beállításokban játékbeállítások, tutoriál nem. Jó. És akkor talán... talán... az milyen szépen megállt ott az annyi vesző. Igen? Jövök. Igen. Igen, uram, igen. Száraz ördög. Igen. Gondolkoztam rajta, hogy leszedjük azt a modot, ahol skippeljük a dolgokat, és izénél kezdünk a bitón. Akkor kalodába zárnak minket. De úgy voltam vele, hogy Ekkor nem figyeltem még, mit mond itt. Jó. 2 héttel korábban. Szóval akkor elég megdöbbentő, milyen sok minden történt 2 hét alatt, nem igaz?
Ott van Mut. Good gracious, Henry, you don't mean to tell me you don't know Latin? My apologies, Your Grace. Unfortunately, I was too busy shoveling shit and picking turnips to find time for studying Latin. We shall have to rectify that. I can't have an ignoramus for a personal bodyguard. Anyway, this Auden, whatever. What does it actually mean? Audentes fortuna juvat. Fortune favors the brave. I don't doubt it. All we have to do is deliver a letter to Lord Otto von Berghoff and ride back again. Doesn't take much bravery. Christ, Henry, don't be such a stick in the mud. Aren't you glad to be finally out of that hellhole where we can finally enjoy some adventure? See a bit of the world, meet new women, and simply have some fun. Sure, but you promised Johannes that you'd be as good as gold, and I'm personally responsible for your safety. Besides, Trotsky's in the middle of nowhere, so I wouldn't expect much excitement there. God help me, my bodyguard's a monk who can't speak Latin. Sir, Trotsky. No, ott is van. Igazán nem nagy dolog. Bemegyünk, az kész. Nem igaz? My word. That is fucking impressive. It makes Perkstein look like an outhouse. Berghoff must be made of money. Well, No. Henry, looking forward to new adventures? Adventures that will become the stuff of legends? Egyetértek, persze, így van, uram. Show them what fine fellas have turned up on their doorstep. You bet we will. We'll hand over our important message and then hop, skip to the nearest tavern. We'll drink to our success and chase some local wenches, eh? But why didn't Uncle Pontosan így Harry van. take care of it himself? Unless, maybe he's just testing me. Aye, it does look like that. He'll hand over all the Ratai estates to you one day. So I expect he wants to be sure you won't botch it. Of course. How could I possibly botch it up? There are foreign armies rampaging through Bohemia. The king is in captivity, God knows where. And here we are in the middle of it all, carrying an important document. No, I intend to make the most of this trip, one way or another. So do I. How is that? Fortuna... Audentes fortuna juvat. See now, there's the Henry I know and love. Well, enough of the chat. Trotsky's almost within reach. Sir Hans, how's it looking there in the back? All good, Oates. Just keep your eyes on the road ahead. Exactly. If anything in front of us even looks like it's moving, we want to know. Keep your hair on, eh? Hold up, your eyes like a hawk. Hát ez már csak így van. I don't miss nothing. Nem is lehetne máshogy, kedves uram. Sir, Should we get ready for a fight? Take it easy, Henry. They're wearing von Berghoff's colors. They're from Trotsky. surround them! Don't let them get away! Besides, wouldn't stand a chance against them. Na, mi Do történik? anything foolish, Jönnek fellas. valakik? Just follow my orders.
after here? Is this usually how you greet visitors, my good man? This is how we greet armed strangers when bandits are pillaging everywhere. Can you not distinguish between a noble and a bandit, sir? It's not always that straightforward these days. Who are you people? Sir Hans Capon of Perkstein. I bear a letter for Sir Otto von Berghoff from my master, Sir Hanush of Leipa. Mhm. This is indeed the seal of the Lords of Leipa. And unless I am mistaken, Lord Hanush of Leipa is on the side of King Wenceslas. While my master is a member of the League of Lords, who side with King Sigismund. So it would appear we are enemies. Igen. Ne. We're not enemies. We're carrying a message with the aim of putting a stop to the hostilities. And who are you? Henry, from Skalitz. I'm a soldier and Lord Capon's bodyguard. My job is to defend him with my life. From Skalitz, you say? The one that... Most nem figyeltem, mire raktunk. And slaughtered everyone. Even so, I'm not going to Trotsky as an enemy, but as a peace envoy. Even so, you're still strangers here, and armed strangers to boot. And as it happens, we're on the trail of just such a band. So why should I trust you? Biztos ezt akarom mondani? We want to Jó. negotiate an alliance, and we can help you with those bandits. Together, we'll put them in their place, as a sign of goodwill. And then you'll escort us to Trotsky, and everything will be explained. You'll see. Judging by the looks of you, your help might well come in handy. All right. Tényleg? Tényleg elkísérik őket? Sorry about the cold reception. You must be cautious. These bandits create mayhem then vanish like ghosts. We'll be on our way. Oh, so you won't accompany us to the castle to see your lord? Sorry, sir, we can't. Akkor mégsem megyünk velük? To the castle before nightfall. Azt hittem. Sir Otto's orders are to not admit anyone after dark, especially while we're away. You'd best camp until daybreak. I'll take your point. I mean, back home, the last time someone had a nobleman in trouble into their castle, we had to bombard it to get him out. Is there an inn in these parts, at least? There is one, but it's a bit of a way out, and I'm not sure your lordship would like it very much. God, what kind of a backwater have they sent us to? I just suppose we'll just have to manage somehow. Good luck in hunting down those bandits. Thomas, captain at Trotsky. Thank you. And sorry again. Farewell. Farewell. Jó van, akkor, hát akkor menjünk külön utakon. What now? Since there's no tavern within reach, we'll just bed down here for the night. The pond looks inviting, and we've got wine enough. And what about those bandits? Well, they're probably keeping their heads down, what with that big patrol combing the woods for them. Aha. Come on, fellas. Camp here on the bank. At least we can bathe. I stink almost as bad as the Fürödhetünk, aha. rest of you. And you lot are right.
Igen, várjál. Ezzel kapcsolatban vannak még problémáink. Azt mondja... Hogy van a kutya, bazd meg? Kellett nekem kikapcsolnom. Ennyit arról, hogy már játszottunk vele, bazd meg. Igen, fordulj vissza, mozgás, R, felszerelés, megsmogatja a kutyáját, V. V. Henry, whistle at that mutt of yours. Szeretném, bazd meg. Segítség! Kutya. A kutyád, igen. Hosszan nyomtam az X-et, és mégse csinált semmit. Végre, bazd meg. Jól van. Gyönyörűségem. Figyelj. Vagyon adom meg neki kaját. De erre tábra sincsen nagyon lehetőségem. Figyelj, tanultunk az előzőekből, fölvesszük a kajákat, ja? Az, hogy hogyan fogjuk megint... Nem tudom. Ezt a küldetést most sem nagyon értem. Megmondom őszintén. Olcsó bor. Listen, would you have some scraps for a mutt? That's a good one. He already gobbled up a piece of venison while I was having a piss. I've got one last sausage and I'll be saving that for the way back. Look, Henry, I'm fond of that beast, but you ought to keep him under control. Come on, Oaks. We'll get to Trotsky tomorrow, and there'll be plenty of food there. We're a noble's escort, so they're obliged to feed us well. Pheasant in wine, roast pork with apples. Have you ever been to a proper noble banquet? No, I haven't. Why would the lords invite me to their table? True. But they'll invite me. I might be only a noble's bastard, but Sir Hans opens doors for me, if you get my meaning. Aye, that makes sense. Listen, if you give me that sausage now for a mutt, I'll bring you something from the feast tomorrow, all right? Christ! All right. But you Hogy ezt így kell teljesíteni. Don't worry. Erre nem gondoltam. Nem gondolom őszintén. Na, figyelj csak mut. Beszéljünk kicsit. Etetés. Tessék. Na, erre nem gondoltam, megmondom őszintén. Tudunk kockázni? Játszunk? Rendben van. What do you want to wager? Look, if you lose, how about you pay for everything I order in the tavern in Trotsky? And if I win? Hát igazából tudva, hogy mi lesz, ez tét nélküli. Ez tét nélküli. Ez egy tét nélküli meccs.
We'll see whose side luck is on today. Let it be now. I want to play too, you know? Well, that's no great loss. Picsába. You didn't have much anyway. Na jó, hogyha ezt így csinálod, akkor nem leszünk jobban. Damn! Azért. What's this? That's still all right. Az meg. It'd be worse if you already had 3 ones. Here. Aye, that'll do. Azek. My God! Oh, Hála jó égnek. Jó. Well, Jó. you're not afraid of anything. Jó, azt mondom. If I was you, Nem akartam! Te péniszfejű. Jó. 500 pont és 500 pont. that's enough for me. Your turn. Elmegy a picsába. 1000 pont. Hát dobj újat. Jó. Hát bizony én nem dob 500-at. Ez növeli, hogy hívják ott a kézügyességet, meg ilyeneket, szóval mindenféleképpen érdemes csinálni. Bár nem tudom, hogy itt most még kapunk-e egyáltalán XP-t. Bármire. Hála jó égnek, 100 pontot kell dobnunk. Talán összejön. Ez az. Kaptunk, igen. Na nézzük. A lovagnásra, a kutyamesterre kaptunk. Jó. Oké, a mostani feladat. Free. Henry. Szervusz, kedves uram. Oh, that was a tight thing with the captain, eh? It looked for a while like we'd be charging at each other. I must say, I wasn't expecting that bastard to start on me. Yeah,
I could tell. But we managed the situation all right in the end. He even apologized to us. If Hanush had seen it, maybe he'd finally stop treating me like a child, eh? Well, I don't know. When I look at you, well, let's not get ahead of ourselves. Kiss my arse. And by the way, since you're here, how about stretching our limbs a bit after that long journey? With a bit of swordplay. You're in the mood for that after riding so long? Certainly. So then, eh? Eh? All right then. Just a bit of swordplay for the hell of it? Or should we have a wager? Let's save the wagers for later. Oh, you afraid? Keep the biting remarks to yourself. You've got armor on, so just grab your helmet. Here's a practice sword for you. Have that ready too. Kardok, nehéz szálfegyverek. Ilyenek gondolkozom egyébként, hogy nehéz szálfegyveren el lehetne gondolkozni. Ez vicces lenne azzal csinálni. Mi? Ja. Figyelj, mi van akkor, hogyha nem, úgyis ne rakunk mindent, baszki. Minden el fog veszni, ami nálunk van. Jó, akkor mindegy. So, should we start? Do you think we're gonna fight with our cocks? Put on your helmet and armor, grab a practice sword and come along. Mi? Ja. Jó. Can we start with the swordplay? You've got your armor. Good. I won't hold back. Ready? Okay, mehet. Let's start. Draw your sword. Hang on. Let's get warmed up. I'll attack you a few times. You defend. Go ahead. Na? Is that the best you've got? Okay. I didn't even work off a sweat. Well, you will soon enough. A foe in plate armor has to be worn down. Let's see it then. Attack properly now. A longer sequence. Enough! Now you're warmed up, eh? Yeah. But you're pretty winded yourself while you're attacking. You still have to take care you have strength left to defend. Save the advice and try it yourself. Gladly. On guard. Keep your distance, Henry. Good. That's the way. Na? Why don't you cover yourself? Cover for Christ's De sake. könyörgöm. Nyomom neki. Why don't you cover De nyomom neki, bazd meg. Cover for Christ's sake. That's the way. Good. That's the way. Na, jó. That's enough. Ah! No one's ever won a duel just by blocking. You've got to make an opening to strike back. And you do that by means of a perfect block. Perfect block, eh? You've become a real swordsman. Start your attack then. Nice, Henry. Not like that.
You have to wait with your block until after I start my strike. Nice! But what about a riposte? Reckon you can manage that? Why wouldn't I? Nothing to it. I just follow up a perfect block immediately with a strike. I'll show you. Get ready! You have to follow up with a strike. Nice. Várjál. You've got to block the strike first. Sweet. Well, you're not as good as Captain Bernard, but that wasn't bad. Be sure to remember, if someone gives you a riposte, you can still fend it off with a perfect block. And it's best to follow up right away with your own riposte. Yeah, right. But what if I want to attack in such a way that you can't make a perfect block? Then it's best to attack at a spot where your opponent isn't covered. Where he's not holding his weapon. You defend, and I'll show you how. All right. Come on then. Oh, nice, Henry. Good riposte. Nice. Got ya. All right. I get it. For Christ's sake. Enough demonstrations and explanations. Let's have one training duel to finish up, eh? Indeed. And let's have a wager to spice things up. How about 100 groschen? All right. Jó, most próbáljuk meg, hogy nem veszítünk ellene, jó? Defend yourself. Off to a good start. Támadj! Mindenképpen veszíteni fog kellene, vagy... Úgy tűnik, igen. God wills it. Úgy tűnik, hogy mindenképp veszítünk ellene, mert... Annyit kapott már, bazd meg. Na, legyőztem. Legyőztem. Legyőztem, bazd meg. Bizony, bizony. Súlyozott kocka. Várjál! Beraktam ide mindent. Nem hiszem, hogy itt marad egyébként, de hát ki tudja.
Figyelj. Megvan az esély rá, hogy jól sül el a dolog. My day. I knew I shouldn't have bet with you. You've improved since that last time in Ratai. I won back then too, as I recall. You had to give me your bow. You were unbelievably lucky, beating me after just one day of training. True, I wasn't in my best form that day. We had a drink or two beforehand. Oats? What's this food supposed to be? What's left of our supply? Várjál. And you... That tavern where you drunk. She would... Only a... Mire adjunk? Az erőre, az ügyességre, az értelre, vagy a beszédre? Az erőre. And I had to drag you out of that tavern before everyone pounced on us. And he had... Now, if you was able to... Újabb szintet nagyon jó szintet léptünk. Where's the... The whole world... Ain't that right? You never gave... To raise. And she saved my life. A brave. Aye. And, like... I don't know. Nothing happened between us. Nothing? No. I don't get it. You know, this travel... Jó, a semmi az az, hogy egyszer lefektettük. De több nem. Aye. Where were you yesterday evening, Henry? You were late for supper. That's not what I call watching over... Hey! Lopakodó. In the camp with you lot. It was Conrad's turn to Lopakodó, gyerekek, lopakodó. So I stretched out for a bit. Lopakodót választottam. Bizony. It was getting dark. I reckon he just overlooked me. You gave me a nasty shock when you came out of the darkness. You're as quiet as a mouse. Ez a lopakodás 16-os szint. Erről van szó. And what about, I mean, what? Well, Does anyone know it? Only what Sir Hans told us, that von Bergov is a big cheese in the royal court. That's why we're going to negotiate an alliance with him. you summed that up nicely. But yes, that's how it is. He's the Royal Chamberlain. You fellas will never meet a more important noble than him. I heard he insists on having the finest swords. And that he's got a big collection of all kinds of swords and daggers. Ó, igen? Collecting them ain't the same as knowing how to use them. Megkeressük. ezeket a kardokat. Duplakezes vagy kard, vagy baltával kéne tolni egyébként. A kard azért jobb, mert az lehet szúrni, ugye? De az kétkezes kard. Szerintem a kétkezes kard lesz itt a jó megoldás. Vagy megyünk valami teljesen mással? Végül is. Lennének a nehéz fegyverek, na? I prefer other weapons. Proper ones. When you take a mace in your hand, a nice chunk of metal, you know one good blow will do the job. No dancing around in circles. Just smash. Too right. I feel like a king when I got a nice big cudgel. I'm surprised you didn't say a sword, since you never stop going on about the sword Istvan Toth stole from you. That sword is the only reminder I had of Pa. We forged it together, just before he was slain. Együtt kovácsoltuk, hát. I suppose you've heard enough of that, eh? Well, you know. No, it's all right. Well, I wouldn't want to be in Istvan's shoes if you ever come face to face with him again. What? So Radzig ain't dead though? Enough, enough. Otherwise we'll be here for hours again hearing how Martin the Smith raised him even though Radzig is his real father. It's complicated.
And let's leave it at that. No offense. Who'll help me tomorrow with getting supplies for the journey back? We rolled dice for it, and I won, so Conrad goes. What are you on about? Enough. Oath, you're no fun at all. There'll be a feast at the castle tomorrow, so forget about supplies. Anyone for another helping? There's plenty left. Maybe even a bit for morning. Hmm? No thanks. I must wash myself down a bit. My words exactly. We can't turn up at Trotsky tomorrow in this state. Én most akar fürödni. Jó. Go and strip, Henry. Fellas, come and help. Head down, Henry. Jó. Got to sneak closer. No. Follow me. Carefully. No sudden moves. Picsába. Give us away. Elvezet mindenünk. Hát oda kellett volna adni a gyűrűt, és csak az is ad valami plusz cuccot. Na mindegy. Lányok hajkurászásán vagyunk most oda. Merre akarunk menni? What was that sound? All right. What was that? Let's go. Na? Uram? Arra? Na. És a támadás. Katerén. Something. Stay down, for fuck's sake. Na. Nem fogom lebuktatni magam.
We don't stand a chance. We'll wait till they're gone, and then head back to camp. Maybe some of our men got away. Magától megcsinálja. Ja. Hands off her, you brute! What the hell's going on here? Let her go, you pigs! Zsiska. Fucking hell! You couldn't just leave it be, could you? Come on, run! Catch them! Enough, I said! The fuck? She's mine! Na húzzá innen a picsába. Katerin. What are you gaping at? Shoot! Well, don't just stand there, you idiot! After them! Along the bank! Christ! When did you learn to swim? Just now! Fucking armor! Come on! We'll cut them off on the other side! Oh, these horses, quick! Oh, Mott. Mut. Mut. What the fuck was that, Henry? You rescuing a damsel in distress? I'm done with running. Oh, oh, really? And what exactly do you call... Oh, shit. Oh, you've been hit. What? Oh, shit. Well, we can't leave it like this. No, wait! Ah! Fuck! We've got to flee. Can you walk? Yeah, I'll manage. I'd lead the way. Semmi nincs nálunk, semmi. Then we'll get that shoulder of yours fixed up. So, how far is it to Trotsky? There's someone in front of us. Down. They mustn't get away. Got that? Call out as soon as you see them. And then kill them. Elmondom össze, attól tartottam, hogy ha átugrjuk ezt a részt, akkor nem kapjuk meg a bónuszokat. Annak felé ne kezd ezt megcsinálni még egyszer. De most már tudom, merre kell menni. Nem fog egy órát eltölteni azzal, hogy keressük a megfelelő utat. We'll have to wait. Do you honestly think they can swim all the fucking way across? Shut up! I'll show you. Run! Hey! Come and help us! Stop where you are, you fuckers! At them, fellas! Catch them! I'll hack you to rivets! Stop praying! See what you can do! Futás! Ó, botás! Ne!
picsába. Most itt fogunk eltölteni egy órát, bazd meg. Elfáradtam. They mustn't get away. Got that? Call out as soon as you see them. And then kill them. No fucking around. You, watch the middle of the gorge. And keep your eyes peeled, right? You two, go up there. Get a move on. You watch this side of the rocks. And you, Jó. Nevetjük kell menteni időközben. Shut up, or the chief will hear you. It's still easier here than that skirmish on the other side. Snuffling about in the pitch black when all your torch dancing blind you. Leave it out. Catching some naked men in the forest. That'll be getting killed in the skirmish. Egyszerűbb, hogyha nem látnak meg. Mentés. Dice against Lefty yesterday. Shouldn't you be keeping watch instead? You reckon we'll find them, do you? If they tried to swim across the pond, they'll be found half dead somewhere on the bank, not here. Why are we moving down instead of being high up? Mentés. They're fleeing into the rock! Hurry! Run around! We'll catch them at the top! What now? Hey? Hans! They're here! There's more of them up top! Run ahead of them! Pazd meg! Kurva anyjukat, hát mi ez, gyerekek? Komolyan. Mi a fasz van? Hey? Hans! There's more of them up top! Run ahead of them! Now, Igen, és akkor itt kéne mennünk ugye balra. How should I know? We can't go climbing into the rocks at night when we can't see shit. Nem jobbra. Oh, you don't say, genius. Calm down. Stop it. You know what? Then come back if we can get out. I'll stay here. És akkor erre kell menjek. Így. És akkor visszafelé már. don't know. They must have come this way, damn it. If only that bloody idiot Nails hadn't broken his leg climbing down the cliff. He's trying to catch up with him. Aye, but he shouldn't have jumped down in the dark.
You keep watch here, and I'll go and push through. Give me a shout if you see them. Aye. When the others get here, we'll move in from both sides. And send someone after me too. Got it. I must be mad. Jó, erre kell jönnünk. Ugye? Mentünk egyet. És erre kell kimenni. Nem erre. Erre. Csak jönni fog néhány szemétláda. És ellenük el kell bújni. Meg kell várni, míg elmegy. Ez ilyen triggerelős, hogy jó lopakodás 17, nagyon jó. Emeletileg elmegy magától, nem? Itt menthetünk egyet. Jó, végül is elmondhatom, hogy nem sikerült. Jól. Könnyebben ment. Menjél, menjél, fiam. Megyek utánad, nem lesz baj. You're gonna get it. Ne! Nagyon jól sikerült pedig. Jó, mindenképp erre a képernyőre jutunk, csak értitek, a dicsőség, a pénisz nagysága, az itt a lényeg most. You know the trouble with an adventurous life, son? It can end before it gets started. I might teach you how to handle a sword, and then someone will shoot you with a crossbow as soon as you set foot outside the house. If you want to convince someone... Jó, azt nyugodtan skippeljük. Ezen nyerünk némi időt. Megyünk a javasasszonyhoz. It's not so bad.
Az Zsigmond volt. They're here. Sigismund's army. The only army here is a one-man army of Jesus, don't do this to me. Pull yourself together and let's go. We have to go. But the gate is closed. Don't worry, my name will open any gate. Fuck. Scallis is in flames. We're gonna die here. Bianca. Listen to me, Al. Listen carefully. Take the sword, go into the house, and grab anything else important in the truck. Go to the castle. Hurry. What about you? Your mother is in the village. I'll fetch her and we'll follow right behind. I'll go with you. No. You do what I say right now. Give the sword to Sir Ramsay. Christ's If sake. anything happens, he'll take care Come of you. on. Promise me. You can hardly stand, damn it. But we'll make it together. You'll see. Egy kibaszott levelet kellett volna elvinnünk, bazd meg. Az képest. No. Can't run away. Don't kill them. Please. Nobody here. You're just imagining things. Run. No. No. Hang in there. Run. You're a warrior. You can do A Tóth Istvánra leszek kíváncsi, hogy mit tudom, hogy vele ezt csinálni. Megmondom őszintén. Henry, wake up. The linden tree. Just like Father always wanted. No, we can't stop. Pa, I swear, I won't leave you. Henry, snap out of it. Stay with me. Henry, a light. Look. I see it. We've got to go. Nem fizettük ki a javasasszonynak a bért, pénzt. Ezt most már mindenképp meg kell tenni. Csak mondom, hogy nem tettük meg. Is it you? Greetings, good wife. Fear not. We mean you no harm. My friend needs help. Please. Right. I'll see what I can do for him. Let's have a look at you. It's all right. My parents. That was just a dream, Henry. We're in the woods. We were ambushed. But don't worry. I'll get you fixed up right as rain. Now I've got you, whoresons. Think again, scum! Akárhogy. Küzd, bassz meg. Hey, lad? Are you alive, lad? De legyünk túl. Hát itt gyorsabb, nem? Mégiscsak. Sokkal... He's taken care of for now.
but he was on the edge there for a bit. And so were you, lads, so calm yourself. Last night you were 1 foot in the grave already. You were lucky you happened to turn up here. Well, I have to talk to Hans. You won't get much out of him now. He's lost a lot of blood and he has a fever. What happened to him? That cutthroat that followed you fellas cut him up bad. Hans was fighting him outside, then he came staggering in, said something about and collapsed on the floor. But you'll help him, won't you? God willing. Well, I managed to pull you out of death's grip, so maybe I'll be blessed again. I'll go check on him as soon as I'm done with you. How are you feeling? I've had worse. My shoulders stings a bit, but I'm alright otherwise. You're brave. If you weren't, we wouldn't be speaking now. Ah, your shoulder is looking a lot better. I did my best, but I don't see good no more, especially at night. So I didn't do the best job. It just wouldn't stop bleeding. And now you've moved about. Take this. Thanks. But I need to get... You slept. What I found it. No doubt you'll be... If that and... Köszönöm szépen. I know. I'll go and check on... Köszönöm szépen, anyóka, nagyon kedves vagy. Kötés. Megtörtént. Rövid tunika. Már is sokkal érzem magam. Együnk egy jó, finom eledéket. És látod, most már tényleg azt csinálja, hogy a kanában van. Tudsz, amikor kiveszi, ez a legutóbbi patchnek köszönhető. Oké, ez mind megvan, és akkor mostani feladat. Fröcskélj magad a vizet a kádban. Értettem. Nézzük a csávót. Mindent is. Elveszünk tőle. Megmossuk habtestünket. Ja, de várjál, akkor a cuccokat is meg kellett volna. Bányás csukja. Kopott zeke. Öv. Csizma. Nadrág. Jó. Ezt is meg kellett volna. Már is sok körben érzem magam. Fegyvert kéne találnunk. Itt van vadászkard. Nagyon jó. Fákját is felrakjuk. Ez az a fákja, ami életünk végéig meg fog maradni. Jó. Na most elmegyek, pössentek egy jót, oké? Okay? És utána elkezdődik végre a küldetésünk.
Elmutatom magamat a banyának. Hogy tetszem-e neki. Bocsánat a néninek. Hiszen mégiscsak. Mégiscsak, nem igaz? Ez a lényeg. Itt vannak kaják. Ó, mentőfolyadék. Pénz. Na, itt vagyok. Did what you asked? And you didn't faint while doing it. I'm pleased, Henry. I had to pour a whole Lethean potion into you last night. That's what I call medicine. It can either put a dead man back on his feet, or make sure he never gets up again. So, consider yourself lucky. I will. But what about Capon? Well, he's less lucky. That brute really knocked him about before hands beat the life out of him. Is there any way I can help? I owe it to Capon, and I want to do whatever I can. You owe him, all right. I've got a bit of that Lethean potion left. It ought to work wonders on him, same as on you. But I can't just give it to him now. First, we have to deal with that fever. The best and fastest remedy for that is chamomile decoction. Luckily, it ain't too hard to brew, but you ought to be... Easy as pie. I can do that. Ma used to put sage in sauces and served it with meat. Christ wounds. We need say at the back of the house. You go along. Great. All right. Seeing him. I understand. Maybe I could. The law. Not to worry. I wouldn't want you to. Well. Where should I? When you head up and when you. True. I'll sort out. All right. Jó, először is felszedjük az ásót. Őt elfelejtem, jó? Itt van. Oké. És akkor elviszük a holttestet. Itt van körömvirág. Nagyjából tudjuk merre kell vinni. Hello, disznój! Ide kell elásni őt. Még ásunk még egy párat. Can't be in the ground soon enough. Igen. Nagyon jó. May the earth rest lightly on. Aha. Onnan kell mennünk. Az baj, ezek annyira keveset térnek, hogy nincs értelme gyűjteni őket. Arra gondoltam, hogy gyűjtünk amíg lesz, de nem, nincs értelme. Azon gondolkozom, hogy itt van-e, itt át tudunk-e menni így, nem. Tehát, hogy nála kell hátul. Hát vissza kell menni, ahol ő van. És... tényleg van perkünk esetleg? Semmi? Nulla perk? Nem áll. Na nem áll! Na mossuk meg magunkat, habtestünket újra.
Kamillát még zsáját kell gyűjteni. Damn, shoulder still hurts like hell. Maybe now it'll tell me when it's gonna rain. Itt valahol, nem? Aha. Purple flower, sage. There we go. Oké, zsem megvan. Kamilla. Chamomile. Right, I've got all the herbs I need. Ilyet még. On the double. The sooner Hans gets that remedy, the better. Ha már itt vagyok. Nézzünk jobban körbe. Mi a helyzet, kedves Wolf? Itt van benne minden fasza. Dü-dü-dü. Mégis eljutottunk másfél alatt oda, aminek az előző alkalommal 2 live volt, csak mondom. Mentsünk. Hallom. Hey, this'll be quick, boy. Walking around with them. I'll kill you. Do it. Ah, fuck that. Damn it. Fuck this. Shit. I can't handle this. Picsába! Nem érem utal. Faszom. Nem, azért kinyírtam. Jó. Egész gyorsan. Nem tudok ütni, csak úgy. Ki akartam nyírni ezt a disznót, és kibelezni. De nem lehet. Lehet, hogy az övé? Na, mindent is elviszünk. Az jó, az sokkal jobb. Kulcsok, ásó, légyölő, csontvéső. Lehet valahol berakni? Azt hittem. Ígyünk egy kis mézsört. Jó. Mossuk meg magunkat, és már anélkül, hogy kérné, elvisszük a holttestet. Gyere. Tü-tü-tü. Jó, most nem, jó van, akkor nem, mert meg fog halni a... Igazad van. Itt is vagyok. They hurt you? No, but I think they would have if you hadn't come along. Who do you think they were? I don't know how much you heard. They came here saying they was from Lord von Wurgar, and they was looking for 2 bandits that ambushed some knight yesterday. But for sure they wasn't von Wurgar's people. They didn't even have his weapon rocks. But they... Maybe they were from that... Look here, God be praised. So, your friend... Well, I must bow to your ladyship. Sir Hans is the young lord of Leiper and Perkstein. I'm Henry of Skalitz, son of Sir Radzig Kobyla, and I'm his bodyguard.
We were heading to Trotsky to deliver a message from Sir Hanush of Lipa and Margrave Jobst to Lord von Burgov. But we were ambushed by bandits yesterday down by the pond. And you already know the rest. And as God is my witness, we're no bandits. I swear to you, I'm thankful to you for saving us. And I'm sorry it caused you trouble. Well, you sound sincere, so I'll take your word for it. I hope I won't live to regret it. You won't. I promise you. Promises are made to be broken, but thank you for dealing with them. Except I have another corpse in my yard. Don't worry. Igen. I reckon I've still got a bit of strength left. I ought to be able to manage it before evening. I'd be eternally grateful to you, but be careful while you're at it. You don't want to open that wound or strain yourself. What about Sir Hans? How's he doing? He's holding up, I'd say. I treated his wounds and I'll change his bandages shortly. But what he needs most now is that remedy. Have you got everything for it? Here. Chamomile and sage. Excellent. I gave you. It's a shame, but you, my eye. All right. Well, I've been at the alchemy. That's and not to what I have a book. I can read as well as any man. My word. I'll take the book just in case, but... Of course. Nem jön velem, jó. Biztos benne, nem fogunk jönni. Megfőzzük az italját. Oké. Okay. Na, indítsd bele. Kérlek. Szóval. Kussolj már, kérlek. Nagyon szépen megkérlek. Maradj csöndbe. Azt mondja, 2 marék kamilla és 1 marék zsájára lesz szükségünk. Kamillát forraljuk egy fordulatig, de mi kell neki? A lefelé tartó vízbaszos kell. Jó. Kell nekünk az i. Muszáj, de tényleg muszáj mondanod. Mondtam neki, hogy ismerem a dolgot. What did you pour in there? Wine, of course. Like it says in the book. Glad to hear it. Now try moving the cauldron over the flame, so you know how it looks when it starts boiling a bit. Hear that bubbling? It's boiling. Remember that well. For most potions, you just have to simmer the herbs for a bit. But sometimes you need to get it good and hot. So you have to get the fire blazing under the cauldron using the bellows. Try fanning it with the bellows to get it boiling. It's boiling. To keep it going, you mustn't stop with the bellows. If you want to cool it down quick, take it off the flames. Try it. Move the cauldron up. Good. Now we'll start with the brewing. Get all the herbs that you need ready. The ones you picked. Put them there on the shelf, so you've got them at hand. Először 2 marék kamilla kell. First, throw 2 handfuls of 2 marék kamilla. Egy. Kettő. Before you put it on the flame, turn the sand glass so you know how long you're brewing it. It's got to be exact. Every grain of sand counts. See? When the sand has flowed out, that's 1 turn. That's how long you have to boil the chamomile. Move the cauldron to the fire and wait Hányszor until kell? it starts Egyszer. bubbling. Then turn the sand glass. As soon as the sand runs out, take the cauldron off the fire again.
Ain't that enough? Take the cauldron off the flames. All right. Now, take one handful of sage, grind it with a mortar and pestle, and drop it in the cauldron. Őröljük meg. Igen. Have you ground it? Öntsük bele. Now, drop it in the cauldron. És ott kell a fiola. All you have to do now is decant it. Get a file És kiöntük. and pour it in. Now, let's see what you've brewed. Na, Kamilla főzett, nagyon jó. Jó. Muszáj vagyunk így csinálni, amíg itt áll mögöttünk a banya. Ooh, by the smell of it, it's a chamomile decoction the way it should be. Happy to help. This should help Hans get better. I'll take care of it now. All right. Is there anything else I can do to help? Well, if you feel it. Sure. I'll do the best I can. When you're done with that, go get. You won't miss. Tudunk még alkimiáskodni? Igen. Készítsd elő. Jó. Bor. Ja. Hülyeséget csinálok. Nyugi. Kamilla. 1. Kamilla. 2. X. Nem jó, azt elkurtuk, nem baj. Hamarabb fordítottam meg. Nagyjából most följöhet. Zsája. Igen. Megvan. Belerak. Igen. Viola. Majd foglalkozol azzal is, jó? Most egyelőre Kamilla főzetet készítesz, bazd meg. Erős Kamilla főzetet sikerült csinálni, nagyon jó. Leltár. Bor. Beleönt, így van. Kamilla. 1. Kamilla. 2. Levisz. Megfordít. Fölhúz. Zsája. Darál. Örlés. Ebből tudunk pénzt csinálni, csak azért. Hát igen nagy szükségünk lesz erre a pénzre. Ha nem veszik el tőlünk majd. Mert lehet, hogy simán, hogy elveszik, és csak semmi értelme. De nem baj. Addig is tanulunk legalább. Erős Kamilla főzet, nagyon jó. Mennyi van nálunk?
Jó. Még mindig tudunk ilyet csinálni. Úgyhogy nem adjuk fel. Bor. Kamilla 1. Kamilla 2. Lemozgat. Átfordít. Feljön. Zsája. Berak. Öröl. Őrölés. Örlés. Belerak. Nagyon jó. Fiola, az legalább ingyen van. Kijöntés. Köszönöm szépen. Nagyon jó, mert 7-es szintűek vagyunk. Van még pont. Pont egy adagnyi van még. Nem jó? Először bor. Jó. Tegyük oda akkor. Bor. Berak. Oda. Ez 1. Kettő. Lemozgat. Homokóra. Fel. Zsája. Örlés. Gyerünk. Beleönt. Fiola. Kijönt. Nagyon jó. Most már elhagyhatjuk a helyet, nincsen több alapanyagunk. Ilyesek, fáradtak vagyunk. Van nálunk kaja. Együnk kaját. Egy jobbfajta perecet. Répát. Majd fogsz enni, jó? Na, fogjuk meg a fiatalembert. Nálunk van a lapát, jó. Dü-dü-dü. Ássunk egy jót. Jó. Itt vagy. Felemeljük. Elás. Cutthroat like him is no great loss. Even so, rest in peace. And may God give you your just reward. Jó.
Mosakodjunk meg, ha tudunk. Jó. Menjünk fel. Együnk egy jót. Erre mi van? Ja. Aludjes mentés, nagyon jó. Én? Hát 5-ig. Nyugodtan átugaratod. Bad dreams. You must be Pavlena, right? That's right. I came in the evening. Szervusz, szép leány. Ma told me what happened to you. Then I helped Ma take care of your friend that night. Hans, he's alive. How is he? Have no fear. He's alive, all right. Maybe too alive. Ma knows what she's doing, and that's the truth. I reckon she could bring the dead back to life. She said she dosed you with the strongest remedies she knows, and it looks like they did the trick. On that other fella for sure. Since he came to this morning, he hasn't stopped talking. Yeah, that sounds like him, all right. And what about you? How do you feel? Definitely better than yesterday. Thanks. That's good. Ma will be glad. But I heard you. Leány, külső és belső ápolásra van szükségem. Úgyhogy örülnék, hogyha a stresszt le tudnánk vezetni közösen. The last memento I had of my father, and I swore to get that sword back and avenge my parents. Oh, that oath must be serious if it even torments you in your sleep. Dreams shouldn't be taken lightly. They can have real meaning, however hard they are to understand. What strikes you as the most important part of your dream? Pa, without a doubt. I hope his soul and Ma's find peace. Dreaming of a dead parent is confusing. Could mean you cling too much to the past, and you ought to find a new path. But I think it's a good thing he's more important to you than that murderer. Thanks, Pavlena. I never thought of looking at it like that. It's a lot to think about. You're welcome. But remember, it's only my reading. The only one who can really understand you is you yourself. I expect you're right. So in the end, all the hard work will be on me. But this is all too much heavy thinking at once. Right now, what I need more is a little sunshine and fresh air. Aye, that's the best remedy for many ailments. And a full stomach will help too. És az üres zacskó. And I've got something else for you too. Come along. And we must save Ma from the clutches of his lordship. Csak mondom. Csak mondom. Kiment? Kár, hogy nincsen zárfeltörő felszerelés sem egyáltalán. I could go for something to eat now. Igen, lopnék az öreg asszonytól. Igen. Bizony. Áttörő nyilvessző. Mesterlövész felszerelés. És nem lopás, amit csinálok. Szabókészlet. Várjál. Szabókészletet tudjuk használni.
Igen. Ez is kicsit ad a perkekhez. Érted? Találnánk egy tolvajkulcsot, bazd meg, nem tudom mit tennék érte. Üdvözöllek! Good morning, Henry. You have no idea how glad I am to see you. Come join our banquet in the midst of these exquisite woods. I'm glad to see you too. I see you're in a surprisingly good mood for someone who was at death's door yesterday. All the more cause for merrymaking. Even this water now tastes like the finest wine. Of course. I did bring it all the way from the spring. And for that, I am in your debt, fair maid. And I'm grateful to you too, Henry. Bojena told me what happened here yesterday. That's the third time you've saved my life. I suppose I'll have to give you some estate or something. The third time? What in God's name happened the first two times? Now, Henry, don't make her beg. Tell this good maiden of your heroic deeds. Well, there was this time when me and Hans had some fisticuffs in the tavern, and for punishment, I had to accompany him on the hunt. And I shot a boar. And made it mad. And when Hans chased after the wounded animal... Humans? They come from somewhere in Hungary. Sigismund brought them here to Bohemia as mercenaries. They're a very dangerous bunch. Bizony, a magyarok nagyon veszélyesek. Just what I heard. Whoa, what could they want from... But the thing I... Well, as I said... There must have... You must have been... that just... Anyway, with a bit of luck... Why the modest... Fortuna Juvat. See now, you've... What? Ah... Maybe... And as I... Ah, but you know... For Townberg. What was that? The foe took the... Under the... And we almost... But... Ez a Jufuntól. Yeah, true. I'll never forget you for dragging me all the way here from the lake. You're quite welcome. The Lords of Lipa do not leave their friends in the lurch. Do tell. What else did the two of you encounter? Quite a lot of things. But I'm afraid we don't have much time for storytelling right now. We came here on an important mission, and we cannot afford to dally any longer. We have to get to Trotsky as soon as we can. How far is it from here? Not far. Once you climb the hill above Zheleov, you'll see the castle. All right. I think we should get on our way as soon as possible. I'll prepare a bit of food for you, for your journey. Oh, Bojena, I don't know how to thank you for all this. Ah, but I do. Once we've settled our business with von Bergov, I shall reward you as befits a knight. You have my word of honor. Now you've got me curious. I never got a knight's word before. For a start, you can leave me that spade. We can't manage without it. Yes, of course. Hagyd itt az ásót. Ekkor szabadul meg az ásótól. Ma had trouble because of you, but I know you didn't do it on purpose, and you protected her when she needed it. I want to thank you. Take this potion. Nagyon jó, köszönöm szépen a italt. Nagyon jó, receptet is kaptunk. Hans is right. God bless you. And you too. As Henry says, may God bless you for your generosity. Ezt gyorsan megtanuljuk. Jó. Ennyi. Nothing against the hospitality of the good women folk here. Hold on a bit. Before we hit the road, there's something you should know. I have a hunch that one of that band that ambushed us at the pond was Istvan Toth. Toth?
Are you yanking my pizzle? He's long since over the hills and far away. I know how it sounds, but I saw him. Believe me. I'd never mistake his ugly face after all that happened. Of course, Henry. I know you have accounts to settle with him, but that's nonsense. Toth is in Sigismund's service and is harassing his opponents. And Otto von Bergov is one of Sigismund's allies. So Toth's hardly going to attack his people. It was dark. God knows what you saw. I saw him, the bastard, and I'll get him. Yes. We'll surely get him one day. I promise you. And your sword, too. But I don't think either of them are around here. But I see you haven't wasted any time and found yourself a weapon to replace that sword. That's good. You never know when you might need it around here. Come on, let's get going. Your mind will turn to better things along the way. Aha. I hope they've got a good physician at this castle. Most jön a vicces részmény. I mean, that old crone got me on my feet. But I don't believe much in herbal remedies. You can't beat an educated man at medicine. And I can't wait to sleep in a proper bed. And some wine! Oh, fucking hell. Oh, it's closed. Na, megérkeztünk kínjaink helyére, színhelyére. Open up! I bear an urgent message for your liege lord. Hear me! Open the gate! I am a messenger from Sir Hanush of Lipa. Fucking shit! Fuck! You fucking cunts! Do you know who I am? No, we fucking don't! I am Sir Hans Capel of Perkstein, heir to Ratai! Now, look here, you filthy beggar! I'm not here for your amusement, so get your Jó, lépjünk ezen túl. Haladjunk a történettel. Tudjuk, mi történik. Have you two got any groschen? What do you take me for, wench? For someone who stinks like a badger. Look, we've had a tough couple of days, so we'd like a bit of peace and quiet, a beer, and a bite to eat. Unless you want to share a bowl of gruel, you're going to need more coin than this. Just bring the best you have, and we'll settle later. As the gentleman wishes. Yep, you know. No, she's not far off. We look like a couple of... Na nézzünk valami energizálót. Mit szóltok hozzá? Várjál. Nincs olyan nagy választék. Bár...
Láttam is egyet. De még így sincsen nagy. Hát mondjuk, belegondolva, van a két kiwi gejava, van egy megy, egy klasszik, és egy anedralin. Legyen egy anedralin. Nem igaz, kedves Wolf. 3, 2, 1. Egészségére mindenkinek. Oh, really? I'd never have figured that out. I'd rather hear some cunning plan how to get out of this shit, huh? The first thing we have to do is get ourselves into decent shape. Have a good scrub, get some better clothes. Then they might believe we're actually messengers. That's all very well, except we can't even pay our bill here. Never mind a visit to the baths and the tailor. So we'll earn some. Earn? I'm not afraid of work. And we're gonna need every groschen we can get. And how long will it take for you to earn a few groschen? And where will you find a decent tailor? Before we get ourselves sorted out, Sigismund will be sitting on the throne in Prague. So what do you suggest? Going back to Ratai? To Ratai? You just don't get it, do you? We can't go crawling back like this. We'd be a laughing stock. I suppose you're right. We'd be taken for total idiots. Well, you could shrug that off. But me, we've got no message, no coin, nothing but our ragged arses. Chin up. We'll sort it out somehow, and everything will be fine again. Nothing will be fine, my friend. I'll tell you 4 reasons why. Oates, Tankard, Conrad, and Nicholas. Mikulás. Having a chat and a laugh. They're just food for crows in some godforsaken hole. Így fordítja. It's not your fault they died. Don't blame yourself. We have to take care of their bodies at least. They were good Christians, even though it didn't always seem that way. We'll keep the promise we made at Pagenis. The best way to honor their memory is to finish our mission. We'll get inside the castle. You'll see. We'll avenge our lads and go back to Ratai with our heads held high. Megint nem fogunk foglalkozni más küldetéssel, csak azzal, ami kell. Tehát, hogy föl kell jutnunk, meg kell csinálnunk a gyógyitalt. Ugye? Gentlemen. What is this stuff? Hey, there's meat in that, and there's more than you gave me coin for. When you're finished, report for work. Igen. Ez vajon... Ott a csaj. Ezzel meg kéne mosakodnunk, nem? It's that woman from the pond. Or the one you gave us away for. Jó. Elég lesz. God be with you. My word, I ain't seen you. Don't worry, I'm Catherine. Ah, oh my. Oof. Sorry to interrupt. Jesus, fella. That's a bit much. Hey, youngster, if you want to go around mixing with my guests here, go and wash the stench off yourself at the trough first. Stinking up my establishment. Igen. Igaza van. Nagyobb dobozos Red Bullt? Na. Him and his men were attacked by bandits. Most of them are dead. Jesus Christ. Lord von Berghoff is beside himself and won't allow his soldiers out the castle. Aha!
Kurvára jó lenne, hogyha lenne egy tolvajkulcsónk, egy darab. Nem igazán tudunk szerezni sehonnan. Várjál, nővel vele akarok beszélni. Stop getting in my way. Stop getting in my way. Akkor vele beszéljünk. Oh, eh? I don't remember. Hold on. Are you the boy that cleans the pit under the castle shitting hole? I'm no latrine cleaner. Oh, sorry. It's just that you smell like one. And where am I supposed to know you from? You were attacked by those bandits. What bandits? What are you on about? We saved you. Surely you couldn't... I have no... And I have no idea why you're trying to deny it. A couple of the bandits... Shut up! For God's sake! Someone will hear you. Ez az! I wasn't at the pond, and that's that. And don't mention it again. Ez az! Összejött. Here's your wine. Is this vagabond bothering you? Why are you standing here like a pillar of salt? Are you ready? Always ready. Glad to hear it. You pair ordered a lot more than you paid for, so you'll work your debt off, like I said. All right. Rendben van. What do you want us to do? Over there by the gate, there's a cart with sacks of flour from the mill. My old man was meant to take them in Szervusz, 3 hours, Bandi, üdvözöllek. but as soon as he got a sniff of work, he vanished into thin air. The second door in there leads. Látlak. That's why I need you to haul the sacks. Kedves Bandi. You have to lay each sack on the planks, so they don't touch the damp floor and go moldy. If you just chuck it on the floor in the corner, it'll spoil. So do it properly. 2 men can finish the work in a jiffy, and then we'll be quits. All right, we'll do it. Carrying a few sacks won't kill us. For sure it's less Trakidat. Most nem fogok oda kattingatni, kedves drága Bandikám, éppen live-val. Mondd, mit szeretnél. All right. Glad to hear it. Where are you actually from? Ratai. Ratai. That rings a bell. I ain't been further than the back off me whole life, but I know this place inside and out. I heard some talk about some wedding being planned here. Ah, young lords, when rich folk. Will Lord von Berg... How should I know? Could I get to the... I don't know. Who is this? Can't you tell by the name? Old Jans, they used to be. Where's the wedding? That's a me. What's that? Oh, nothing. If you want to find out, young Svarta. I'll go and discuss it with my friend then. And careful with them sacks. I don't want you ripping them or anything like that. Here it comes. I talked to that woman from the pond. I noticed. It didn't look like she was too pleased to see you, though. The main thing is, she denied ever being at the pond. It's definitely her, though. You don't forget a figure like hers. I got the feeling she didn't want to talk about it for some reason. I did get something out of her, though. What? Don't keep me in suspense. Von Bergov is about to leave the castle. Sacra! If he pledges to Sigismund before we can get to him, everything's fucked. Calm down. Let me finish. Mm-hmm. There's also going to be a big wedding in the region. Young Lord Semin, from the local noble family, is getting married. He's marrying the local bailiff's daughter. It's going to be a big event. Why should some wedding in a shithole near Trotsky be of any interest to us? Because it looks like von Bergov will be there. Oh, that's fantastic news, Henry. So all we have to do is get on the guest list.
And that shouldn't be a problem because you've got a cunning plan, right? I'll come up with something. I hope so. You can't expect me to do the thinking for both of us all the time. We'll ask the locals and see. There's something else we have to sort out first. I spoke to the... I noticed that too. We can work off our debt. All we have to do is carry a few sacks of flour from that cart to the pantry. If we both do it, we'll be finished in no time. Lug sacks? Are you yanking my noble pizzle? I'm serious. I can't work. I'm a noble. What if someone saw me? All right, I understand. I'll carry them by myself. I'm glad you know your place. Although, a couple of sacks wouldn't kill you, eh? Henry, haven't you ever heard of the 3 states of man? Would that be some aristocratic excuse? Not so fast. It's God's law. Az Isten törvénye. Imádkoznak értünk, igen. Apát is adót fizet. Igen, és harcosak. Pap vagy, nem? But wield a pitchfork or carry sacks? That's against God and nature. So, which do I belong to? Good question. Before I'd have Köszönöm said szépen. but it turned out that you're a noble's bastard. And you're pretty handy with a sword. And you've even been in a monastery. I'd rather forget about that. You're a bit of everything. But if you get your hands dirty with labor, it wouldn't be such an offense against divine order as in my case. Pure blood, noble status and that. In short, be so kind as to get to work. I promise I'll make it up to you. I'm on it. Azért a vicces, hogy a harmadik részben kiderülne, hogy ő is egy fattyú gyermek. Simán lehet egyébként. That too, of course. But above all, as soon as we have it, although that would be kind of you. I knew you'd be. Jó van, akkor csináljuk a dolgokat. You're not the fella who's supposed to carry the sack. The innkeeper told me we should move the sacks. So what are you waiting for? I'm bored to death already. Jó van, akkor dolgozzunk. Megint ez a zsákolásba, az meg. Kezdhetjük megint a zsákolás. De össze kéne számolni, hogy hány darab küldetésből hány darab zsákolás van. Nagyon könnyű, de nincsen szerszámom. Az a baj. Nem csak el. Nehéz. Az vagy nem tudom őket kinyitni, hiába nagyon könnyű. Nincsen eszközöm, hogy kinyissam. Hiába. Tudunk kockázni? Nem. Én nem engedő játék. Nem baj. Dü-dü-dü. Ez így jó, mert ez is növeli szerintem a...
Mentés. Doesn't make you a nobleman. Take my advice. You know what? I've had enough of your bullets. Sit down and shut your mouth, or I'll shut it for you. Bocsánat. Christ, pardon me. Well, here you have it. Enjoy. Tudjuk jól, mi lesz a vége ennek, úgyhogy mentem itt. You thief! That was mine! Do you want me to go for the guards? Apologize. Do you want to get the guards involved? Jó van, akkor betöltöm, bazd meg. Akkor betöltöm. Picsába! Akkor nem ropjuk el. De tényleg jön? Tényleg jön? What did you say? Say it again. It was their own fault. What do you mean? They attacked themselves? What the fuck are you trying to say? Everyone knows it's dangerous around Trotsky. Making camp in such an unprotected place is suicide. Where else were they supposed to make camp, smartass? Somewhere in the rocks, maybe. Not out in the open by the pond. Only a fool would do that. You're the fool here. You're gonna start as well? Pack it in, Henry. There's no point in arguing with this yokel. He fancies himself as a military strategist. I don't believe a word you're saying. A weed like you, surviving a fight against bandits, even von Berghoff himself has trouble with? Believe what you like, but I'm telling the truth. And in fact, I'm willing to overlook all your insults if you apologize right now. And invite me to that wedding. Well, you want to come to the wedding, do you? Huh. I'll give you a piece of advice, pal. If you can make yourself useful for the blacksmith or the miller, you'll get to the wedding. You'll see the glorious occasion. Ja, ugyanazt fogjuk csinálni, emlék a kovácshoz, megtanuljuk kovácsolni, mert ugye a nehéz fegyverekhez is jó lenne, hozzá baltát fogunk használni, hogyha lehet kétkezes baltát, és az pedig jó lenne tényleg, ha kovácsolnánk. Lord of Perkstein, Sir Hans Capon, Lord of Perkstein. You're starting to bore me, you and your silly made-up name. No apology then. It looks like I'm going to have to teach you a lesson. Oh, I'm so scared. Didn't you hear? Apologize to him. Oh no, reinforcements. I'm so scared. Take your numbskull friend and get out of our village. Right now. I give you a chance to apologize, and you keep insulting me? Get ready to pick up your broken teeth with broken fingers. Oh, I'd like to see that. Come on, then. You scum! I'll show you! Hey! I'm wounded! Ha három ütnek, az nem... Nem segít.
Ja, leszettem egy modot, és ez alapján elméletileg hivatalosabbak a ruhák, a címerek meg az ilyenek. Nem tudom mennyire látszik ez. Ez a legjobb rész, komolyan. Ez nagyon jó rész, ezt szerettem nagyon. This will cost you dearly. Keep your mouth shut and don't make it worse. What? You behave like a spoilt brat. How dare you speak? You know, if you just shut up and done some work, we'd have coin by now and be on our way to the castle. But no, not his lordship. You've got a nerve. If you hadn't have played the hero, we'd have been there long since, and I wouldn't have had to get you out of that mess. Oh yeah, because this isn't a mess, is it? Fuck off! Shut up! Oh, you'll get a whipping too. Who the hell do you think you are? I'm sorry, sir, but it's your fault what happened in the tavern. What? My fault? You can't be serious. Whose fault is it that we're in this fucking pillory? I was just defending you. Should I have let that fop beat you senseless? I only wanted him to apologize. I'd expect my right-hand man to argue my case a bit better. What do you think I was trying to do? Ah, what an idiot I was to stand up for you. And what good did it do? Fuck all! If it hadn't been for me, we wouldn't have even been in that tavern. We've been in the shit right from the start because you had to play at being the knight in shining underwear, saving damsels in distress. I don't believe it. You're trying to put the blame on me? Just like that? Who else is to blame? You're just a simple peasant who has no idea how the world works. Hey, let's just stop all this arguing. It'll just make things worse. Fuck you. I've had it up to here with you. With you and your pontificating. You were supposed to make sure nothing went wrong. And how did that turn out? It was me who had to save your life. You're fucking useless. You couldn't even keep an eye on your own mutt. That's enough. Don't you fucking realize how badly you've been wronging me all this time? I bend over backwards for you. I tolerate all your stupid fucking whims. And what do I get? Insults and accusations. But right from the start, you acted like you were on some nobleman's outing. All you cared about was whoring and boozing. You know full well the ambush was your fault, and now you're kicking out so you don't have to admit it. What do you... But let me finish. I wasn't born with a silver spoon in my mouth like you, but unlike you, I'd have managed to deliver that message. And that's because I'm responsible, and know how to behave in a way that doesn't make me feel ashamed. In a way that would make my parents proud of me. Which parents do you mean? Radzig? Aye, Radzig, let's say. Nobody could be proud of you, Capon. Nobody. We'll see who's proud of who. Kicsit kiakadtunk. Time to go home. But I swear to Christ, if I catch you again, I'm gonna skin you both alive. Isn't that? Otto. Hey! Go! Right, where were we?
on, get out of my sight. What are we gonna do? You can do as you like. You can go and carry sacks or dig latrines. I'll look after myself. I'll go and see Lord von Berghoff at the wedding. I bid you farewell. Várjál meg kicsit. Hova mész? If I were in your shoes, I'd be glad to be rid of the good for nothing, eh? Yeah. Alright, off you go. No. I suppose I really do need to find some job. I'll find muck without you, you stuck-up lord of Perkstein. Hey, you! Jó, megvannak a cuccaink. Nagyon jó, nagyon jó. Igen. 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 Vadászkard. Jó. Alapvetően jószorul állunk. Semmik. You're in the right place. Over here. You don't look like you're in a rush any. Te ki vagy? What do you want from me? I don't want anything from you. I should actually be thanking you. Uh-huh. For what? I've been begging for alms here for days, but I didn't make any real coin till today. And that's thanks to you. The scene you made brought out nearly all of Troskowitz. You're welcome. At least it was good for something. Oh well, not many people can make such a strong first impression. But look on the bright side. Hmm? Now things can only get better. Yes, you're probably right. It doesn't get much worse than that. Unless somebody tries to kill me. Again. You're still alive in one piece. It's a new day and the sun is shining. Like Tomcat always says, bruises build character. Do you know anything more about Tomcat? They say he's a master swordsman, but a real joker too. He loves showing off to girls. Jaj, tudom, ez a kardforgató. Do you think Tomcat might teach me a few of his tricks? No Vele offense, beszélni kell. but compared to him, you're a bit of a lightweight. I don't want to pull wagons, but if he can handle a weapon, I'd be happy to train a little with him. Well, one of the guards tried to take him on and came back whipped like a dog, moaning like he'd been broken in two. Well, sure. If he's that strong, I'm not surprised. More like some trick he's got that our watch doesn't know. Or at least that's what the poor man said. Where might I run into Tomcat? In the camp by the tower. That is, by Rock Tower Pond. He watches the camp for the nomads. Should I watch out for them? No, I don't think so. They mind their own business, but strangers usually mean trouble for them, so they're careful. Try not to stare too hard and hold your tongue, otherwise Tomcat will show you some of his other skills. Hey, you. What's your name, anyway? What do you do? I'm Bara. Just Bara. Looks like you know your way around here pretty good. You're from here, right? I ain't. I'm just passing through. You're something like a wanderer. Nah, I usually find work with someone, stay for a while, and once I save a bit, I move on. Then why are you begging here? Sometimes I collect herbs for the apothecary, or help in the tavern. But I'd like to go somewhere else, so I'm scraping up whatever I can. But on the whole, you could say I'm a traveller, or a nomad. But don't say it too loud, the locals don't take kindly to them. Why?
Because they're different, and it scares people. They travel from place to place. És egy darabig talpasok leszünk, ugye nem lesz lovunk egyáltalán. You can go and see them. Just don't stare too long. Oh well, it was nice to meet you, but I should probably get going. Get a job, and so on. Don't worry, you'll manage. Till we meet again. Jó. Menjünk boltba. Ennyire vagyunk vélesek meg ilyenek. Összefürödjünk le. Igen. Jó lenne szerezni lockert, bazd meg. Talán itt tudunk venni ennél a boltosnál, aki ott van. Aha. Ez a mi izénk, itt már tudunk főzni, ez nagyon jó lesz. Csak egyelőre nem tartunk itt. Próbáljunk meg kereskedni. Kereskedjünk. Azt mondja, szeretnék eladni fákját. Ezt, tunikát, kopott bizbaszt, csizmát, kódus harisnyát, erős főzetet. Hát nem mondanám, hogy ez sok pénz. Légyölőgalócát. Hát igaz, a mesterlövészkészletet is adhatnám. Csontfésű. Eladhatjuk az almát, hagymát, ezt az almát, úgyis meg fog romlani. Jó. 47. És neked mit van? Faszén, zárt törőkészlet. Kérem szépen. X. Nagyon jó. Nagyon jó. Zárt törőkészlet. Mindenféleképpen hasznos lehet. El kell mennünk Kovácshoz északra. Mutat is megtaláljuk. És Tom 2-tel is beszélünk majd, ja. Vele sokat fogunk beszélni. Csak először a kovácsoljunk. Itt van a patikus. Vele kereskedhetek. Nincs semmi pénzem, hogy ezeket megvásároljam. Jó. Szerintem ezeket nem tudom leszedni, mert ez lopásnak fog számítani. Nem? Úgy csak az a baj, hogy nincs értelme, mert nem tudtam megvenni a cuccát. Igaz? Most itt belopakodhatnánk egyébként, de annak sok értelmét nem látom. Mert csak ránk hívják az őröket, most ide bemegyek. Majd este kéne szórakozni itt.
Mindenféleképpen a... Keep the peace, and we won't have any problems. God be with you. Üdvözöllek. Aha, itt van az írnok meg ilyenek. 71 grossent kéne fizetni, és akkor jobban állnak hozzánk. Igen. Itt lent van valami, ami majd kelleni fog. Igen. Az egy szalt prédának tűnik ott. Tudunk-e perket elosztani? Van 13 perk pontunk, nagyon jó. Bájos férfi. Bájos férfiak leszünk. Erő. Ez nagyon jó. Ügyesség. Ez nagyon jó. Beszéd. Jó, oké. Képességek, alkímia. Az nagyon jó. Többet keresünk a bájtalokkal. Most azzal akarok pénzt keresni, meg ezzel. Penge élen, igen. Ez jó. Nyergelés. Jó, ez jó, mert zsebmetszés, azt sose csináltuk. Na most lehet, hogy fogjuk csinálni. Ez se rossz, mert hogyha ellenünk fordul, akkor könnyebben le tudjuk csapni. A másik pedig azt, hogy kevesebben zajt csapunk bokrok között. Ezt kérem. Még van 5 pontom? Ja, harc. Úristen. Azt mondja fejvédelem. Igen. Védekezések kevesebb izébe kerülnek, ez nagyon jó. Kardok. Nem tudom, nehéz fegyvereket akarok használni, úgyhogy ezt kell megnézni. Jó, ez is jó, szét tudjuk verni a pajzsot. Jó. Fegyvertelen. Jó. Egész jó. Egész jó. Annyi, hogy kéne szereznünk valami nagy fegyvert. Itt nincs semmi, bazd meg.
Itt nincs semmi, amit tudnék lopni. Igen? Hát nem merek én itt csinálni semmit, mert csak szárazon felfektetnek a hova, és kész, vége. Mehetnénk fel egyből a izéhez. Úgyis rengeteg idő, mire följutunk így. Följutunk. Nem tudom, hogy tudnánk-e venni itt baltát. Nem. Itt sem balta. Jó. Mentés. Picsába itt vannak, nem jó? Egy próbát megért. Jó. Te ki vagy? What's new in the county, Master Bailiff? I heard something's going on in Takoff again. Project the Innkeeper is probably coming up with some mischief to pull on the Zhelyevites. Will they never cut it out? Their bickering is making work. Az a tervem, hogyha nem is minden, de nagyon sok küldetést megcsinálunk, mielőtt tovább lépünk a következőre. Mielőtt elmegyünk a esküvőre például. Don't even ask. I've been digging up bodies ever since that bandit gang started running rampant. Most of them are von Burgo's men. Also, if it wasn't bad enough, that gang of bandits is rampaging through the region. Now someone's stealing cabbage from the peasants. What a disaster. Cabbage? Aye, and the peasants won't stop bugging me about it. I was just visited by a peasant from Jadar. He's been talking my ears off for God knows how long. Say, do I really have to do this? Do I have the time to look for some moron stealing cabbages? And that's about it? That sounds interesting. Thank you. Jó. Szóval ez azt jelenti, hogy kaptunk egy küldetést, hogy nem. Ugye ez főküldetésre nem baj, mert nagyon hasznos dolgot fogunk megtanulni. És közben azért jó lesz. Mutat is megtaláljuk, ja? Most. C-re megyünk, vagy mire megyünk? Ne C-re menjünk, bazd meg, hanem B-re. Ugye B kell nekünk. Így van. Az élet. Futhatunk is, nem? Mert az növeli az atlétikát. Nem szeretek növényeket, mert amíg nincsen meg a recept, addig tök felesleges. De ha már 10 grosenünk, 10. Bizony.
Csá, vagy ki vagy? What happened to you? I'm in big trouble. How so? No. I lost a letter. A very important letter. I was supposed to deliver it to my master by tonight. What was in the letter? I have no idea what it said. For one thing, it was a secret, and for another, I can't read. But it was my master's beloved who sent it. That's why it was so important. Oh, so it could just as easily have been a lewd verse. I don't really care what was in it. The point is, I don't have it. Would you like me to help you look for it? There's no point now. I've been on the road for 2 days as it is. We'll never make it by tonight. Do you know where you might have lost it? I haven't the faintest idea. It must have slipped out somewhere along the way. You should have been more careful with it. Losing the one thing you're supposed to deliver. I know. So I forgot to check my bag this morning, alright? But now it's gone, and I'm fucked. I have to be going. I hope you find the letter. Me too. Because if I don't, I'm in for a lashing. I'm sorry to hear that. Wait! I have an idea. Punch me in the face. What? Smack me in the gob. I'll say I was ambushed on the way and they took the letter. Very well then. Defend yourself. Or not. It's up to you. You ready? I am. Semmi értékes nincs nála! Ne hülyéskedj már! Elvisszük ezt, meg ezt. Életbe. Picsába, azt hittem legalább kis pénz van nála. Figyelj, így már nem mondhatja azt, hogy nem vették el tőle. Tehát igazából én csak megcsináltam, amit ő kér. Most megverem, ne úgy hiszik el. Érted? Úgyis felakasztották volna. Most mivel járt jobban? Ezzel vagy a felakasztással? Na ugye. Én csak kedves akartam lenni. Ez ilyen egyszerű. Ez merő kedvesség volt a részemről. Csákutya. Májusfát. Nem bámultam meg. Itt van valami küldetés. Üdvözöllek. Nem azt kell nekem, hanem ez a küldetés, adok hülye vagyok. Te vagy az? Őrség. Kereskedelem. Show me your wares. Nem vesz meg semmit. Sem baj. Ah well, what can you do? Farewell. You're having problems with the Zheliovites? Not just me, my friend. They're the biggest bastards around. They've been nothing but trouble for years. The winter
before last, they piled snow in front of everyone's doors at night, so no one could get out of their house. And last year, they broke into my cellar and pissed in my beer barrel. Gracious. I hope you got your aim back on them. Not yet, no. But since you're here, I've got a plan you could help me out with. I'd pay you well. You can count on that. What exactly would you like me to do? Don't worry. I won't make you do any shoveling or pissing anything. But I'll tell you exactly what I have in mind, only after you promise to help me. I'd hate to reveal my plan, only for you to go off and tell the Gelievites right away. All right. I'll help you. Listen up then. Old Albram, the owner of the biggest plot of land in Gelioth, has this beautiful bull. White as snow he is. The finest animal far and wide. Obviously, he's very proud of it. Very protective too. Now I mean you, will give his beautiful snow white bull a nice new coat of paint. Albram is going to lose his mind. Simple, right? Painting a bull, eh? That sounds like fun. Right. We just have to work out a few details. First, we have to get some paint. I don't reckon we'll be able to get any here in the village. But you can try and ask Bartoszek, the tailor in Trotskovitz. I hear he dyes his own fabric. And after that, we'll have to make sure the bull stays still while you're painting it. Try asking Radovan, the local blacksmith. I hear he can make some kind of sleeping potion. If you pour it in the bull's water trough, I'm sure it'll do the trick. But watch out. That beast is enormous. You'd better put at least 3 doses of the potion in there. All right then. Albram's bull will be getting a new coat of paint. Albram's going to lose his mind. I can't wait. And remember, it's supposed to be a joke. If you get caught or something goes wrong, the whole thing will be ruined. Right. So I need paint, sleeping potions, and to not get caught. Jó van, na próbáljuk meg. Akkor először is kell a kovács. Egyébként is beszélni kell. Igen. Greetings. I heard you could use a helping hand at the forge. Először megkovácsoljuk az első bajtát, jó? És akkor innentől kezdve bajtával fogunk menni. Túlkeresni az első kovácsodáson. What do they call you? Henry. I'm Radovan. You should know, Henry. The blacksmithing isn't for everyone. Have you done it before? Yeah. I basically grew up in the forge. My father was a swordsmith, and not just any. He even forged swords for the nobility. For the nobility, eh? Well, that kind of experience will come in very handy for me indeed. As it happens, I have to forge a wedding present for young Lord Semine. A fine sword. So you'll take me on? Hold your horses. I'll have to try you out first. You could forge me a hunting sword as a test, so I can see if you can make a straight blade. That shouldn't give you much trouble if your father was a swordsmith, should it? Sure thing. I can get started right away. Great. Find some iron and get started then. Iron? You can't make a sword out of butter, but if you don't have your own stuff, you can get everything from the chest in my forge. Jó. Ezt mind elvisszük. Nagyon jó. És akkor elkezdjük megkovácsolni az első vadászkardunkat. Nagyon jó.
Húzd már vissza, bazd meg! Hé! Ellenőrizz a péniszem munkadarabot. R. So come over to the anvil. Try moving the sword along the anvil so you can get the hang of it. Now take the hammer and try hitting it a few times. See the sparks? Kurva hangos. That's the sign of a good strike. The more sparks, the better. Also, you can hammer with different degrees of power. A stronger hit will do more, but it'll tire you out faster. Try giving it a few blows, as hard as you can, so I can see how strong you are. That's got a nice ring to it. Of course, if it was all about hitting an anvil with a hammer, any dog could do it. You've got to hammer the workpiece evenly. One hit next to the other. Very nice. You're doing just fine. But when I say evenly, I mean it. A sword has two sides, like a lot of other things, including myself. Turn it over and continue on the other side. Nice. Now try forging it on both sides. The closer it is to being finished, the more it will take on the shape you want. It'll cool off soon anyway. It's cooled now. You can't do it all in one go. You've got to put it back in the furnace from time to time. Sometimes you've got to go there and back all day. But it's all part of the craft. Now, back to the forge and heat it all up again, like before. The whole thing is heated up now, so come over to the anvil. See that? Besides the sparks, you can tell a good strike by the sound it makes. See how taking on the right shape? That's how you can tell it's almost finished. Now, I've got a piece of advice for you. Hammer to a rhythm. When I hammer a piece to a beat, the work goes by easier. Sometimes I'll whistle to myself to keep the rhythm going. There you go. You've got it finished. Azért fütyül, hogy arra kalapáljunk, és ha arra kalapálunk, akkor lehet, hogy gyorsabb. Ha ritmusra kalapálunk. Á. Nem gondoltam volna. Na? Right. Let's have a look. Hogy sikerült, uram? Very nice work. Your father taught you the trade well. Köszönöm szépen. If you carry on hammering as well as you did today, you've definitely got a job here.
Even so, keep in mind, it's all about making sure every strike does its job. That's why you can't let it get cold. Or keep... If you work even, got that? Or is there something... What good does it do me to whistle while I work? It makes you work to a rhythm. You won't get tired so quickly, and the iron feels it. Thanks. That's all I need to know. You can sleep in the chamber by the woodshed. And there's a chest where you can keep your things. And of course, you can use the forge anytime you want. Any questions? What now? What do you think? You're not going to be idle. I'll find you some work to do right away. You're pretty good at swords, but what the locals really need is axes and horseshoes. Right. Here are some simple drawings that show what they're both supposed to look like. Nagyon jó. And some iron. You can get down to it right away. Igenis. Just like that. You aren't going to help me. Sacra, lad. You take care of these once you've made some. Enni fog. Enni fog szerintem. Na. Munkásbalta. Jó, csináljunk egy munkásbaltát egyből. Várjatok, nem jó. Lejjebb viszem kicsit a hangot nektek, meg megsüketűtök, bazd meg. De ilyenkor nyugodtan szóljatok ám, valami túl hangos. Még nem nagyon tudom, mi az, hogy ritmusra. Valószínűleg igazad van, amikor elkezd fütyülni, akkor is jó ritmusban. Milyen bort iszol egyébként, kedves Wolf, most, hogy így nézem? Egy kis vörös bort. Oh my god, Ed! Délután a tiéd lesz. Még ha nem is leszel itt. Hát Baldur's Gate 3. Megvettem a játékot. Na, már volt egy szerencsétlen live belőle. Ez tényleg elég szerencsétlen volt. De nem baj. Nem baj. De hát miután 12 órás live, kedves Ed, ez azt jelenti, hogy eltart egy darabig. Hát miután D&D világáról beszélünk, kedves Ed, és alapvetően kedvelem a D&D világát, így valószínűleg nem. Bízom benne én is.
Hát nem űrhajós, hanem igazából egy agyfaló lénynek, ugye a különleges nevezik hajónak, ami élő szövetből van, és az emberek agyának energiájával működik. És alapvetően gonosz élőlények, és meglepő módon, minthogyha mégsem lenne annyira gonosz. Nem vagy benne biztos. Majd kiderül persze. Az, hogy a képesség próbához kockával kell dobni, hát ez mindent visz, hallod, az the perfect. Azt nem tudod megmondani, kedvesed, hogy ha már itt vagy gyorsan, addig. Hogyan lehet megváltoztatni a kockát? Leszettem hozzá egy modot, de ugyanaz a kocka van, mint ami az eredeti. Hogyan tudom megváltoztatni a skinjét? Azt nem mondom, hogy nagyon ismerem a D&D világát, de van egy kis... Ja, csak kiegészítővel? Akkor mindegy. Akkor mindegy. Ja, értem. Értem. Hát rengeteg mód van hozzá. Ja. Igen. Tudunk még csinálni... Baltát is tudunk csinálni, meg ilyet is. Miért többet? Ez többet ér. Mindenféleképpen kovácsolunk, ez nem is kérdés, szóval összes tárgyunkat, mindenünket elkovácsoljuk. Meg kell. Kell az XP. Igen, most már nagyjából tudom, mit kell csinálni, milyen lehetőségeink vannak, és úgy vagyok vele, hogy jobban is meg tudjuk mi ezt csinálni, mint az első végigjátszás során. Nagyjából tudjuk, hogy melyek azok a küldetések, amelyek ráérnek, mikor még előtt érdemes azért rágyúrni dolgokra. Jó lenne, mielőtt átmegyünk a másik térképre, elérni egy szintet a kardhasználattal, fegyverhasználattal. Igazából ez a fő célom. Már most itt talpasként többet érünk el, mint előző alkalommal. És akkor nyilván választunk másik fajta fegyvert, mert nem karddal, meg pajzsal akarom csinálni, hanem lehetőleg bajtával.
Ilyenek. Még egy-két olyan küldetés is az összes csillagos küldetést el akarom végezni. Az összeset. Akkor például kapon kiszabadítása előtt már meg akarom csinálni a csávoknak küldetését. Meg megszerezni őket. Akkor nyilván majd nem akarom, hogy szem meghalljon. Ezt kurvára nem így akartam csinálni. Ezt elkurtam. Menjél visszakovácsolni kérlek. F-et akartam nyomni. Jó, megvan. Edzés és befejezés. Mutat meg kell szerezni. Tudok csinálni 2 fejszét, vagy egy ilyet. A fejsze vágás és sérülésben sok jobb, igen, tompaütésben is jobb. Az, hogy szúrósebzése nem lesz, amit pedig sokszor használtunk, de nem baj. 24,8. Azon gondolkozom, hogy nála van-e. Nem jó. Az már meg. Az már meg. Van-e nálad valami másfajta recept? Mert ha van, akkor elmegyünk arra. Munkabajta meg volt, szakállas fejsze. 148. Nem tudom, hogy azt el tudjuk-e vinni. Mennyi pénzünk van? 10. Hát ebből nem fogjuk összehozni. Oké, de kezdjünk el élezni. Az is XP. És jó, tényleg látszani fog egyébként. Szerintem rajta. Jó, közkészen van. Ja nem én. Én nem tudok így fütyülni sajnos. Én ennyit tudok csinálni. Meg hát én nem fütyülnék rátok. Csak mondom. Jó. Egy munkásboltát csináltam? Elképzelhető. Na, azt mondja, fölpakoljuk ezt. Nagyon jó. Oda. Nagyon jó. És akkor van, az a vadászkar még nincsen megérezve. Ez. Jó. Nagyon jó. Próbáljunk meg. Először is beszélni veled. Kereskedjünk. Adjuk el ezt a 2-t. A patkót. Mennyit hozunk ebből? 40-et. Nem olyan rossz az. Egyébként.
Na nem olyan rossz. Most már be tudok jutni ide. Páncélkészlet, bőrmellény. Útkor nem tudtunk bejutni ide, emlékeztek? Nagyon jó. Itt a ládánk, végre, most nem bugos. Most be tudunk jutni ide. Nagyon jó, nézzük mi ez a bőrmellény meg ilyenek. Ez 3-as. Föl tudnám venni, de minek, ugye? Akkor van itt ezek a készletek. Megmondom őszintén, most jelenleg szívesen eladnám ezeket, mert kéne a pénz belőle. De nem érzem azt, hogy annyival többet adna nekem azért. Megpróbáltunk itt valamit csinálni. Látom, itt nincs semmi. Itt. Próbálj meg kinyitni ezt. Lovagi patkók. Ezek mind nagyon jók. Menjünk ki. Még rajta kapnak minket. A kesztyű az lopott egyértelműen, de majd itt tisztázódik. Viszont teljesen ingyen meg tudjuk tanulni a patkókat. Ami nagyon jó. Mondjuk csak 20-at ér, tehát ugyanúgy semmit nem ér. Ha, nem baj. Nem baj. Jó az a játék egyébként, hogyha sokat tanul az ember arról, hogyan kell leküzdeni. Akkor kimondottan hasznos, jó kis játék ez. Mit tudnánk ellopni? Az nem számít. Fele modokkal. Uram Isten! Hülye vagy? Ezt mind meg tudjuk tanulni. Életem lopása volt ez, gyerekek. Komolyan mondom. Szakállas, és nem kell megvennem tőle. Meg tudjuk csinálni. Ez kurva jó. Nagyon jó. Hát hülye vagy, várjál már. Nem tudom, mit fog szólni ez a mindenhez. Figyelj, itt tudunk kovácsolni nagyon sok minden. Például a szakállás fejszét. Szeretném legyártani.
Hiszem, addig nem jönnek rá, hogy én voltam. Elég ciki lenne. Lehetséges, hogy ezt nem most kéne csinálnunk egyébként. Hagyjuk abba? Nem. Ez így nagyon nem jó. Mert föl rá fognak jönni, hogy én vagyok az. Úgyhogy most szépen visszamegyünk a városba. Visszakutyagolunk ide. Nem gyors utazunk. Kutyagolunk. És ha szerencsénk lesz, akkor még el is tudjuk adni. Itt mi van bent? Semmi. Milyen fegyverek vannak nálam? Azt a rohadt élet. Nézzünk, micsoda fegyverek. Hülye vagy? Széles, azt nem tudjuk. Széles fejszét, már föl tudnám rakni. Azt a rohadt élet. Ácsbajta. Könnyű bizbasz, különleges bizbasz. Tör. Ne rakjuk ki. A tör az nagyon jó. Próbálkozunk vele, hát ha sikerül adni. A nem lopott cuccokat berakadtuk volna a táska ládába, és akkor gyorsabbak lennénk. Most már mindegy. Nincsen per pontom? Milyen per pontom van? Gyártás? Alapkorban tartás? Igen. Ez nem érdekes. Nem, akkor az alapkarban tartás legyen. Kevésbé kopnak a cuccok, az nem rossz. Dü-tü-tü. Mondjuk ez ugyanúgy kell a pajzsnám. Jó lenne, hogyha találnánk egy olyan fegyvert, ilyen nagy pajtát. Erre? Jó felé megyek én egyáltalán? Igen. Mi ez az út itt? Most nem ezzel foglalkozunk. Bízom benne, hogy tudunk eleget várni ahhoz, hogy felfedezi a csávó. Tudni fogja, hogy mi voltunk azok. Az a baj. Ez a legnagyobb probléma. Mert hát ki más lett volna. Érted? De nem baj. A tudást akkor se tudja elvenni, amiért sokkal többet kellett volna fizetni, mint ami neki kéne. Hidd el nekem. Hidd el nekem, megérte, bazd meg. Meg majd kiderül. Azt, hogy loptunk, az biztos, hogy fel fogja fedezni. Az a nagyon nagy hát szinte biztos, hát figyelj, ha idáig a játék akkor is kitalálta, hogy mi loptunk vele valamit, amikor még nem is látott minket. Innentől kezdve elképzelhető, amikor látott minket, hogy bementünk oda, akkor pedig már biztos, hogy tudni fogja. Az kicsoda.
Greetings to you. Üdvözletem. Várjál! Cut! Last chance to surrender, you piece of shit! Még valaki? Van még valaki? Ezt elvisszük. Valaki még van? Üldöz valaki? Hogy miért van még mindig ott az a nyúl? Beakadt. Merre megyek? Ja, nem te vagy. Ez a nyúl beakadt, bazd meg. Jó, megyek, oda megyek, jó? Megyünk tovább. Az vagy helyett szállást nem fogunk találni. Bízom benne, hogy el tudom adni a dolgokat. Ugye időkérdés, amire legalizálódnak, úgymond. Abban lehet bízni, hogy nem állítanak meg az őrök. Elég nagy szívás lenne. Vagy el tudjuk itt úgy adni a cuccokat, hogy nem tudják, hogy mi van nálunk. Az a mindegyikre tudja, hogy micsoda. Ezt add el. Azt add el. Ezt add el. Azon mindegyikről tudja, bazd meg. Ez szomorú. Das war ein gutes Geschäft. Auf Wiedersehen. Az igazán jó az lenne, hogyha találnánk itt egy tábor, hogy van is itt tábor, várjál. Nem? Itt. Itt. Nem? De. Oda mehetünk aludni egyet. Merre? Arra.
Mindig ebbe az irányba mentünk így, nem? Ez a nyúl az nagyon beakadtott, úgy döntött, hogy már pedig követ minket. Ebbe az irányba van tábor. Szerintem. Lehet, hogy tévedek, vagy összetéveztem, amiben teljesen más térképpel. Nem abban az irányba jöttünk. De. Csak látnunk kellett volna, nem? Hát de. Hát a fele tudja. Nem, ott kell lennie. Tábornak, bizony. Sőt, itt is van egy. Szerintem jól emlékszem. Erő perk point elérhető. Na nézzük. Az erő perk pointot. Igen. Életerő. Vasizé. A vasvéri az jó. Na pontosan ide akartam jönni. Le is ülök. És megtanuljuk a könyvet, és csak azt eldobom. Ez mindenképp jó. Harc közben. Na várjam, szerintem ez itt nagyon beakadt. Mentsük el. Kilépés, igen. Indítsuk újra. Szerintem beragadt, bepugolt. Vagy örök áldozatra vagyunk kitérve, azért nem megöltünk egy micsodát? Egy vadászt. Előfordulhat, nem igaz? Jó, megszűnt. Megszűnt, nagyon jó. Na. A könyvek. Csináld! Nagyon jó. Szerintem van nálunk kaja. Együnk. Aludjunk. Mit tudom én addig?
Az a legnagyobb probléma, hogy nem mehetünk vissza a csávóhoz. Ez a küldetés is jól lenne megcsinálni, amit ott adtak. Bizony benne, hogy nem sietős az a küldetés. Nézd, itt vannak azok a vadászkardok, amiket én csináltam. Berakta oda őket. Ezek már legálisok lettek, látod? Azok már legálisok. Igazából csak időkérdéssel. Hadd eddig fel a másik tábort is, ha már itt vagyok. Van elméletileg. Igen. Pávatollas sapka, azt felrakjuk. Ezt is felrakod, ezt is felrakod. Kesztyű. Sarkantyú. Azért, mert ez növeli mind a megítélésünket. Először eladjuk, amit el lehet adni, jó? Utána majd jöhet minden más. Lovaglókesztyű. Ezeket mondjuk majd föl kéne rakni. Az a baj ezekkel, megmondom őszintén, hogy nem vagyok elégedve velük, így fogalmazzák. Nyílvessző kell nekünk, de mindegyik nyílveszünk lopott. A tör, az teljesen legális lett. Jó. Jó lenne ezeket is felraknunk. Ezeket a vérteket, de most visszamegyünk és eladjuk, amit lehet. Jó lenne egyébként ez a lándzsa is, csak nem akarok tudod, ugyanazt a fegyvert kétszer. Talán min van a jelenlegi harcunk? Hát nem tudom, bazd meg. Pajzstörő. Egyébként az a vicces, hogy amikor megyünk az utolsó, magyarul már az ostromhoz megyünk majd, előtte szereznünk kell egy, hogy hívják ott. Mindenképpen. Te ki vagy? Hey, old fellow. Are you looking for something? Eh? Why are you looking at me like that, you mysterious person? You alright? Alright? No, I'm not. Egy lándzsát. És berakni a kézjágyú helyett. What? Are you looking for something? Yes. And that's precisely why Providence has brought you here to help me in my search. And what's that? If only I knew myself. But I'm afraid I've suffered the most grievous of losses. What I have lost is meaning to my life. The meaning of life, you say? All right, well, I'll take a look around. That's a good one. And where exactly do you expect to find it? I've been searching for it myself for years in vain. Here? Why here of all places? This is where I felt I lost it. All those years ago. Well, I'll have a quick look round. Be my guest. See you later. Valamit keres. Azért lenne jó a lándzsát alapból felrakni, akkor nem kéne mindig fölvenni. Akkor a létrákat be kell lökni. Alapból van nálunk egy.
És sokkal nem kell mindig felvenni, mondottam volt. Hát mindenféleképpen sokkal több értelme van, mint a pisztolynak. Továbbá a Godwin féle nyílpuska az sokkal jobb van tetszett, mint az a nagyon erős, amit felvettünk, mert sokkal gyorsabban töltött utána. Igaz, kevesebb a sebzése, de a gyorsaság valamiért. Szerintem számszeríjezni kéne. Cheers. I hope you have an uneventful shift. Mi a... Ez micsoda? Sérült fegyverek. Ezt majd megoldjuk. Jó, akkor várunk. Egy kicsit. Megnyitjuk. Nem fedezett föl minket az illető. Még arra is van esélye, hogy esetleg jó lesz. Ó, a széles fejszét már föl tudjuk rakni. De ugye az ugyanazunk van. Micsoda? Széles fejszét ugyanaz, mint ez. Jó. Ezeket is eladjuk. Akkor adjuk el a nemesi sapkát. Kapucnit. Minden olyat, ami mellett nincsen piros kéz. Mezőgazdasági patkó. Most már ezt mindent tudjuk adni. Ivóvíz. Ezeket. Mondjuk ha vicces az lett volna, hogyha ezeket eladjuk a izének. A kovácsnak. Nekem ez nem kell, ez se kell. Nyúlbőrt is eladjuk. Jó. Végig is kapunk érte 109-et. Vegyünk kaját. Szállított csirkét, mondjuk 2-t. És vegyünk... lopnunk kéne egyébként. Hogy Isten igazából. Csak olyan relevánsak maradjunk, ugye? Úgyhogy nem. Jó, most ezt lezárjuk, hogy pozitív legyen a véleménye rólunk. De igen, lopjunk. Ja, várjál, akkor tudunk kovácskészletet használni, páncélkészlet. Na nézzük. Oké. Schuster készlet, Szabó készlet. Schuster készlet. Kovács készlet. Nincs egy képzettségem hozzá. Jó. I'm always glad to see polite people like you. God
Rossz felé jövök. Greetings, Master Guard. Oda akartam menni. Ki tudunk dobni egyébként egy kis pénzt? Dobás, de mennyit? Hát mondjuk egy 20-at. Fölveszi? Szabó. Van egy szabó is. Aha. Beszélgessünk. Semmit nem tudunk neki eladni. De venni azt tudnék. Vehetnénk ilyen fegyverkabátot egyébként. 33, mennyi a pénzem? Micsoda? 2600 pénzem van? What the fuck? Miből? Annyi pénzem van? Hogyan? Olyan gazdagok vagyunk, bazd meg. Kérünk szépen egy ilyet akkor. Kérünk egy hímzett kabátot. Meg kéne próbálni a karizmákat föltolni. Ennek van a leg 18-as. Hosszú testhez álló kabát. Az jön. Az oda megy. Ez is ad hozzá, ugye? Igen. Nadrág. Lehet, hogy ne kell állandóan átvenni. Igazából azért. Összekötött haricsnya. 10. 15. 15. 13. Ez véresen nagyon jól fog kinézni, hogyha ezt vegyük meg. A pacira nincs értelme még. Jó. Annyi pénzem van, hogy magam alá csinálok. Menjünk át ide. Ide kell a tör, az mindig kell. A ácsbalta, várjál, most az ácsbalta jobb, mint a munkásbalta. Ha. Igen, az lehet nálunk. Hosszú testhez álló kabát. Csak az a baj, hogy most jelen pillanatban, ugye ez annyira sokat nem ad hozzá. Szóval igazából még egyelőre szerintem felesleges. Mert annyira nem csinál semmit. Ha így van, akkor 9-es a karizma. Ha ezt fölrakom, akkor csak 8. Hoppá. Odafigyelnek erre, bazd meg. Ez kurva jó.
Jó, már 11-es. Csavargó csizma. Ez a maximális páncél cucc miatt mégiscsak kéne az. Nem igaz? Kedves barátaim! Nincsen izéd. Lábbelid. Tudom, hogy nem vagy Schuster, de azért hát, ha nincsen. Igen, ilyen nemesi sapkát viszont nagyon kéne. Ja, mert egyébként is fog kelleni, ugye? Egyébként is fog kelleni. Úgyhogy igazából, ja. Ez 18-as karizma, hímzett izé. Ez 20. Ez nagyon sokat ér. Ne kékre, múltkor kékek voltunk, nem? Legalább ilyen kettesnek kell lennie. Már fölkészülünk, hallod, a következő küldetésre. Oké, ez izé, de ez a hímzett, ez nagyon jó. Legyen ilyen fehér, ez jó lesz. Kérjünk akkor ilyet. Egy ilyet. Akkor szükségünk van egy hallánkabát. Ezek már... Igen, de ez 3-as, látod? Tehát ez kell a 2-es szintje miatt. Itt elő lesz egy teljesen külön ruházatunk. Jó. Egyelőre ennyi. Köszönöm. Ó, áttérünk ide. Páncélzat. Ez kell. Ez is kell. Kérjük szépen ezt a gyönyörű szép kabátot. Hogy néz ki, édes Istenem? Szükségünk van erre. És egyre csavargó csizma. Igen. Mindenféleképpen szükségünk van... micsoda? Nincs értem alávenni. És ez a gallér, ez adna hozzá, vagy elvenne? Valószínűleg semmit nem adna hozzá, mert nem látszik. Igaz? Páncézat, te péniszfejű. Ez. Ez csak az agy növeli, igen. Ez rosszabbá teszi. Ugyanaz, igen. Csak nem akarom, hogy elhasználódjon, az is igaz. Mondjuk ez a kabát, igen, mondjuk ez több is a védelme. Igen. Azt akartam még, hogy fölrakni a fákját. Jó. 11-es, 14-es karizma.
Nem vagyok teljes mértékben megelégedve ezzel, megmondom őszintén, de azért nem olyan rossz. Na Isten, egy Schuster találnék, aznak nem tudnék örülni. És így megyünk oda hozzá. Milyen árud van? Emésztőjavító, zsugorodó kocka, szárított csirke. Nagyon jó. Ide nem tudom bemenni, mert ott rám fog szólni. Ide bemegyek. Szervusz. Didn't you hear that the king himself announced that everyone should have a good bow on hand? Which king would that be? I don't know exactly, but when the king commands, his subjects have to obey, don't they? You didn't hear it from the trader who sold you the bow, by any chance? Aye, come to think of it, it was him who told me. God be with you. Farewell. Azt hittem, hogy ez az a csávó, akit annól kerestünk. Kereste az íját. Ács. Nálad mit lehet csinálni? Lovagi pajzs van nálad. Vázat ácsbajta. Ezt megvesszük. Lovagi pajzs. Borzasztóan jól néznek ki. Vegyük meg ezt. Pajzsot, oké. Ezt megvettem, mert ez nagyon jól jönne sok esetben. Tudunk eladni neked valamit? Nem. Oké, na várjál, először is tisztázzuk, tehát itt ugyanúgy az ácsbajtát tudjuk használni. És ha minden igaz, itt van valahol egy köszörű is, nem? Használattól megengeded? Alright, this is already sharp. Hát igazából mindenket kiélezhetném, és kaphatnák értük több pénzt. 63-at tud így. A szakállas fejsze, ezen a következő, amit föl tudnánk venni, ha legalizálódna. De kalapácsot is hordhatunk ám. Neki kimondottan csak tompa sebzése van. Ennek van tompa is, meg van vágósebzése is. 82-es, 81-es tompa sebzés. Nem tudom egész pontosan mit jelent, hogy miben másabb ilyen szempontból a tompa sebzés, technikailag, játék szempontjából. Valószínűleg az az, ami szétkúrja a pajzsot, nem? Nem tud, nem, valószínűleg a tompasebzés nem tud vérzést okozni. Vagy hát vérzést, nem. A szakállas fejszét még megfenhetjük. Jó. Alright, this is already sharp. Oké. Okay. Mert akkor így ez ugyanúgy 72-ben az meg nem adott hozzá semmit. Nem baj. Jó. Ezért már elégedett vagyok.
Good to see you. El kéne mennünk valahova, és teljesíteni valamit. Itt van B. Innen kell a festéket megszerezni, akkor szerezzük meg innen a festéket. Minél több idő telik el, annál valószínűbb, hogy jó lesz a dolog. Fölszedte valaki a cuccot? Nem. Pedig elméletileg felszedik a cuccot egyébként. Láttam ilyen videót ezzel kapcsolatban. No. I've heard you dye your own fabric. I used to. I tried a few times, but I had to give it up. Troskovitz is on a hill, and there's not enough water for that. Why'd you ask? I'd like to buy some pigment. I see. Well, perhaps I could find some leftover black. If you have enough groschen, it's yours. Mennyi ez a elég? 60? Nem tudod te ki vagyok én. Nem tudod te ki vagyok én. Azt mondja 60. Figyelj, Ed, az igazság, hogy te választottad ezt a betyár életet, nem igaz? Híd alatt is lakhatnál tulajdonképpen. Na, oké, ez megvan. Akkor most a következő nagy feladat. Vissza kell mennünk a kovácshoz. Igen. Gyalog, bassz meg. Nem, végigmegyünk gyalog, nem kell félni. Jó? Nem gyors utazunk. Jó felé akarok én menni? Erre kell mennünk. Hát tulajdonképpen arra is mehetünk, igen. Jó, akkor egyél egy kis kaját. Azt nem vettem. Mert spúr voltam, és úgy döntöttem, hogy inkább lopok. Aztán elfelejtettem lopni. Ez a pár fityinges sajnálom kajára. És ilyen apróságokat fogunk csinálni egyébként, nem tudom, hogy mennyit ér. Hogy az ostromra viszünk egy rakatkaját. Egy rakatkaját viszünk. Amit lehet fölvásárolunk, és úgy megyünk oda. Mondjuk szerintem úgy is lesz éhezés, csak próbáljuk meg, lehet, hogy nem. És megpróbáljuk a parasztokat megtalálni és meggyőzni őket. Még miért kapont kiszabadítjuk. Minden előtt. Mert már kapont kiszabadítjuk, akkor szerintem onnan már eléggé elindul a lejtő, és akkor onnantól ezzel már nem... Nem tudom, mennyire időre mennek azok a küldetések, de inkább tűnnek úgy, mint hogy előtte csináljuk meg, érted? Szóval nem szívesen állnék ott meg. A kapont kiszabadítjuk, akkor... akkor másodjára szabadítjuk ki. Inkább így fogalmaznék. Akkor másodjára szabadítjuk ki. Ugye? Hogy állunk? Jó. Menjünk ezen az úton. Lehet, hogy itt találunk valami érdekességet. Jó.
Nem tudom, hogy bámultam meg annyira. Az első részben több volt a játékidő egyébként. Sokkal. Mondjuk azért, mert ott elég sok időt elkurtunk a város építésével. Mondjuk az is tény, hogy a város építése az ott is egy mellékküldetés volt, nem? Mert nem szeretek multiplayerbe játszani. Alapvetően nem játszom multiplayeres játékokkal. Rodan felesége? Ah. Figyelj! I need something that'll put animals to sleep. Project said you might know something. Did you get tired of blacksmithing and take up farming instead? I just happen to know of something. I used a concoction that will put even a startled mare to sleep in no time. I once accidentally drank some and slept for 3 days. But the recipe is an old blacksmith's secret. The kind you don't just give away. You're in the trade, so I can tell you. Listen up then. You take some poppy and thistle and boil them in oil. Then, after it cools off, you add a little herb Paris. That doesn't sound too complicated. Thank you. Megmondom őszintén, kedves Ed, nem tudom. Tudom, láttam távolról ilyen live-okat, ahol multiba tolják. De hogy ott hogyan lehet multiba tolni? Ott 2 külön királyságot csináltok? Vagy egy királyságot csináltok? Vagy hogy? És egymással is lehet háborúzni, meg ilyenek? Ez durva azért. De akkor reál időben megy minden, nem? Ja, izére gondoltam Hát a Baldur's Gate-et még jó, hogy lehet multiba játszani, baszki. Egy D&D játékot. Izére gondoltam. Nem arra. Az anyád. Pillanat. Ez mind aludoboz, bazd meg. Nem tudom, mekkora érték lehet ez, de
Na biztos, hogy nem 1000 forint, bazd meg. Gazdag Pista lettem, azt mondod? Megvan 1000 feliratkozó? Na, hát igen. CK3-ra gondoltam, igen. Figyelj, hogy a Baldur's Gate-ben nem lehetett volna multizni, az maga lett volna hogy is fogalmazzak? Nem tudok enyhén fogalmazni. Szóval akkor biztos, hogy karóba húzzák őket. Az mindig is multis volt. De az milyen az a CK3 multiba? Sose értettem. 2 külön királyságot kell tolni? Egy kicsit pihenünk, gyerekek, mert úgyis 4 órája megy a live szóval folyamatosan, úgyhogy kell egy kis pihi. De ugye ez úgy van, hogy nem lehet, hogy cserében nem lehet visszatölteni, szóval, hogyha valami rosszul sikerül, akkor rosszul sikerül. Nem úgy van, hogy visszatöltögetjük 43-szor, és akkor bízunk benne, hogy nem szarik a szánkban a játék, hogy szépen fogalmazzak. Crusader Kings 3, így van. Ha valami nem jön össze, akkor nem jön össze. Hát igen. Hát ez kemény lenne. Ígyunk egy kávét. Mit szóltok hozzá? Ígyunk egy kávét. Egyen lájtossat, egy feleset. Sok tejszínnel. Gazdag vagyok, most már tejszínnel iszom a kávét. Azért nem szabad túltolni a koffeint se. Dehogy is. Van live ebből a játékból. Nem, nagy rész szöveg alapú egyébként, meg a grafikája nem egy nagy vasszizdász, viszont egy ilyen logikai, stratégiai játék, ahol egy országot kell irányítanod uralkodóként, egy uralkodó házként, és a célod az, hogy lehetőleg a te vérvonalad maradjon fönt. Egy dinasztikus játék, tehát hogy apa, fiú, unoka, stb. Stb. És akkor össze kell házasodni, szövetkezni kell, katonaságot kell csinálni, vannak főurak, akikkel cseszekedhetsz, elkezded, mit tudom én, báróként nem tudod, elkezded ilyen kisebb grófként, és akkor szépen föl kapaszkodsz egészen akár a királyi, akár császári szintig föl lehet kapaszkodni, lehet menni szent háborúkra, lehet menni
Van benne tatárjárás, rengeteg minden van benne. Irgalmatlanul színes játék. Egyetlen egy nagy probléma van azzal a játékkal. Egyetlen egy nagy probléma az, hogy időnként hogy fogalmazzak, ezt szó szerint mondom, a szádba szarik. Tehát, hogy szépen előkészítesz egy hadjáratot, mindent megcsinálsz, és amikor elkezded a hadjáratot, akkor kezdenek el lázongani az emberek, akkor megy tönkre a gazdaság, ilyen teljesen a semmiből. Ez direkt csinálja a játék, ez ilyen random. Ha visszatöltöd a játékot, és újra elkezded, akkor lehet, hogy 2 perc alatt megvan az egész. Ez időnként talán egy kicsit idegesítő tud lenni, és emiatt szoktam is idegeskedni. Ez az egyetlen egy dolog, hát az egyik egyetlen, ami miatt nem multiznék abban a játékban soha. Mert nem szeretném azt, hogy mindig a játék random kényekedve szerint menjen a dolog. Egyet végig toltunk, igen, az jól volt, vagy 2 is lehet. A mongolosat sajnálom. Azt meg kellett volna csinálni. Igen. Nem, szerencsén játékozom, időnként kaparászok. Sorsélyeket, az a baj, hogy én hajlamos vagyok a függőségre, úgyhogy ilyen dolgokba biztosan nem megyek bele. Egy kis kaparás azért belefér. Most is van vagy nyertesekből 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 darab szelvény. De hát ezt úgy néz, hogy fél év alatt. És azt majd be kell váltani. Valahogy időnként veszek 1, 2, érted? Igen, de régebben pókereztem, és szerettem is egyébként. Akkor sajnos belementem abba, hogy elkezdtem egy kicsit a póker után mondjuk úgy félkor rablózni, hogy online. Ott nyertem egy szépet. Egy nagyon szép összeget. Ilyen 180 000 forint körül itt. És akkor volt elég erőm ahhoz, és ez nagyon fontos. Abba hagytam, kifizetettem az összes pénzt, és töröltem a játékot. És soha többé nem akarok vele játszani. Mert ha visszamentem volna, akkor függőben lettem volna. Úgyhogy nem. Nem. Most az a lényeg, hogy szerezned kell mákot, tövis szúrót, varjú szemet, aztán irány a közeli alkimista bolt. Micsoda? Néhány mákot, tövis szúrót, varjú szemet. Azt honnan az anyámból szerezzek neked? Várj egy kicsit. Figyelj! I
heard you could teach me something. It can be done, but it doesn't come free. You know how it is. Years of hard work and self. Mit tudsz nekem tanítani? What do you want to know? Akkor ezt, 75 ér. Enough about blacksmithing. Thanks. I'll teach you one trick, but it'll take time to learn it. Persze, figyelj, kedves Tomika, élőben is maszturbálhatnék a mindenki előtt, de mégis csinálom. Azért jó ízlésnek is van határa, azt gondolom. Mik a festék? Na most nem nagyon tudom, hogy mit vár tőlem a játék, megmondom őszintén. Most honnan az anyámból szerezzek neki mákot, tövésszúrót és varjú szemet. Mi van? Azokat honnan szerezzem én be neki? Izéből? Lehet, hogy az alkimistánál van. That's a fine maypole. Mondjuk egyébként azon gondolkoztam már egyébként, és most ezt a legkomolyabban mondom, hogy csinálni kéne egy ilyen pornhábos csatornát. Várjatok. Csinálni kéne egy pornhábos csatornát, hogy lehetne élőben játszani. Élő adást adni, és akkor játszanánk ott. Mert nagyon sok olyan játék van, amit itt nem lehetne játszani, de ott igen. Mert rengeteg ilyen erotikus játék van, amit szívesen szintén kipróbálni. Például ennek a játéknak is van erotikus változata például. Simsnek is van erotikus változata. Úgyhogy lehetséges, hogy kéne ilyet tolni valamikor. Rengeteg. A izének is van, Skyrimnak is van erotikus része. Úgyhogy ez erőteljesen elgondolkozható egyébként, hogy kéne csinálni egy ilyen csatornát. És akkor csak ilyen játékok lennének rajta. Hol van az alkimista? Hülye vagyok. Hol van? Ott? Nem. Hol az alkimista itt? Várjál. Erre? Nem. Na és az íródeák az mit tud? God be with you. Keep the peace and we'll stay friends. God be with you. Az íródeákat tudok beszélni? Várjál, itt 300-at elköltünk erre. Jobb legyen a hírnevem. Nem, ez nem az. Itt van lent. Figyelj csak! Beszélgessünk már egy kicsit. Beszélgessünk. Mutasd az árudat. Lándzsa képzés. Hú, bazd meg. Rámenjünk a lándzsákra, gyerekek. Nem, szerintem az hülyeség lenne. Életelőről. Kézügyesség. Életenyerekben. Beszédképesség. Alkimista. Ügyesség. Igen. Az nem érdekel. Ezeket mind megveszem, bazd meg. Ezt el tudom neki adni.
Mennyit költök én erre? Teljesen jó. Le kéne ülni valahova, és el kéne kezdeni olvasni. Igen, ez igaz. Viszont izgalmas lehetne a lándzsás harcmód. Jó, most adtuk el a lándzsákat, tudom. Show me your wares. Add ide a lándzsás képzést. Thank you. Figyelj, megpróbáljuk. Nem igaz? Megpróbálhatjuk. Nem nagyon ragaszkodom ehhez a bika festéshez, megmondom őszintén. Az jobban, annak jobban örülnék, hogyha... Hogyha visszavennénk a lándzsát, amit eladtunk. Ezeket mi mindig nem tudom eladni. Az ácsbaltát el tudjuk adni. Ezek még mindig lopottnak számítanak. Harisnyát eladjuk. Figyelj! Itt vannak ezek. Ezt megpróbálhatjuk. Vegyük meg ezt. Ez szúrósebzést ad. Ez vágósebzést ad. Ez nem, nincsen, csak szúrása van. De ennek, igen, jó lenne, hogyha vágó is lehetne. Védekezés plusz 88. Legyen ez, ezt megveszem. Visszavásároljuk tőle. És felrakom. Kipróbáljuk milyen. Jó? Próbáljuk ki milyen. Nem jó, azt nem ide akartam tenni. Ez nem kell. Ide, hanem csak ide. Jól néz ki egyébként a meztelen Henry csak lándzsával. Na. Valaki ellen harcolatnék lándzsával, csak kipróbáljuk, hogy milyen, jó? Aztán majd vissza töltjük a játékot. Gyere! Igen, a probléma adott. Aha. Gyere! Ah! Igen, ez várható volt. Az a baj, hogy a probléma az, hogy ha most azért fasság egyébként, kedves serdésében igazad van, hogy most ketté osztjuk a hadi dolgainkat. Nem jó. Hát vagy mindig baltával harcolunk, és akkor fölmegy a balta képességünk.
vagy mindig lándzsával harcolunk. Nem igaz? Most annak a valószínűsége, hogy lándzsával fogunk mindig harcolni, nulla. A few days ago, I saw. Were there any valuable? You bet. And for Caleb, if you own. And where did the on the road? I can't tell you how much. Me too. What do you have for sale? Úgyhogy adjuk el. Megérte. Igen. Ennek nulla az esélye. Na jó van. Ezt megbeszéltük egymással. Azt mondja, hogy van valami... harcol... Az igazság, hogy képeztetnünk kéne magunkat vele. Ugye ő neki van ő fönt van ott a cigánytáborban, ha minden igaz. Ő itt. Muthoz megpróbálnak elmenni. Figyelj, menjünk ide-oda. Egyébként. És akkor, ha megkeresünk Mutot. Legyen Mut az első. Mert akkor lehet, hogy találunk útközben ellenfeleket, tudunk fejlődni. Meghalunk egy párszor, kurva anyázok, meg ilyenek, nem? Tulajdonképpen ez egy jó kilátásnak tűnik, nem igaz? Át kéne vágnunk egyébként. Oda. Nézd. Mennyire vagyunk tele? Eléggé. Szóval, hogyha valami történik, akkor nem igazán tudjuk... Hát talán a cigánytáborba el tudjuk adni a... Ha elmegyünk a Mut első helyére, akkor fölmegyünk a cigánytáborba, és akkor eladjuk a... cuccainkat. És akkor a cigányoknak is viszont már csillagos küldetése van, azt mindenképp meg kéne csinálni. Összes csillagos küldetést meg akarom csinálni. Izé bőven ráér. Izé. Érted? Mert ugye most meg kéne csinálnunk a következő nagy pont az az esküvő lesz. Az esküvő után mondjuk az is igaz, hogy az esküvő után viszont szabadok vagyunk és van lovunk. Tehát sokkal jobbak vagyunk, és utána tényleg miénk a minden. Ki vagy? Ki vagy te? Good hunting. Yeah, thanks. I know a good trophy when I see one. That young boar. And the deer over there. How many summers has that one seen? That one? Well, I've been after him for 4 years now, lad. Interesting. I wouldn't have guessed you know so much about hunting. I was blessed with a good teacher. I hunted with my lord in the woods of Sasau. I don't know him, but you say along the river Sasso? Woods that way must... Vele beszéltünk már. How about passing the time with a bit of shooting? What say you? You might live to regret that offer, lad. Old I may be, but I'm still a good shot. I can shoot a rabbit. Nem baj, gyakoroljuk az ijeszhatot. 30 paces. All right. Let's see who's better. What's it to be? Longbow or crossbow?
Nyílpuska. And why not? If the gent wishes to shoot a crossbow, then Rálunk a nyílpuskára. Most egy normál nyíl van rajtunk, nem baj. Can you explain to me the archery contest rules? It's simple. Listen, I give arrows or bolts to the archers, and they try to hit their target to get the most points. If you hit the outside ring, you get 1 point. The second ring is worth 2 points. Igen, értem. Is worth 5. Világos. If you miss or you hit an opponent's target, all you get for that is egg on your face. Tojáskot adott érte nyilvánvalóan. If you manage to shoot off all your ammunition before the others, you'll get another 3 points on top. Nobles and peasants alike compete in archery. Oftentimes, a lot of coins at stake. Okay. Maybe just us here, but we're not going to make it any easier for you. Szeretnék részt venni. What's it to be? Longbow or crossbow? Nyílpuska. And why not? If the gent wishes to shoot a crossbow, then crossbow it is. Picsába, kell neki egy nyílpuska. Jó, akkor legyen sima így. Szóval nincsen hozzá nyilvesszőm. Nem baj, végig a mindegy, az íjászkodás is növekedni fog, nem igaz? Úgyhogy... annyi, hogy berakjuk a... mindegy, az íjászat így is nőni fog. Ez a mennyiség, bazd meg. 53 darab van az átütőből? A durva nyívesszőből használjunk. Igen, bazd meg. Szegény csávótól nagyon sokat elhoztam. I'd like to compete at archery. What's it to be? Longbow or crossbow? Hosszú ilyen akkor. Bow, I reckon. All right. What do you feel up to? Because it's not going to be free. Hang on. I'll see how much I have. Yeah, here it is. So, can we start? Wait a while until I get the other archers. Meanwhile, you can get ready and wait for the signal. Okay. Archers, take up your positions. Now! Smack bang in the middle. I'm shooting like Apollo himself today. I'm shooting like Apollo himself today. If only my aim was always that good. I'm shooting like Na? Apollo himself today. Veszítünk. Picsába! There we go. Nem baj. Még egyet. I'd like to compete at archery. Again? But you only finished shooting a while ago. What's it to be? Longbow or crossbow? Hosszú így. I reckon. All right. What do you feel up to? Because it's And not bye. going to be free. Hang on. I'll see how much I have. Yeah. Meg kéne próbálni megnyerni. So, can we start? Wait a while until I get the other archers. Meanwhile, you can get ready and wait for the signal. Get in Mégiscsak nem. line. And we're off. Smack bang in the middle. Right in the bullseye. If only my aim was always Amint elbukjuk, bazd meg. Mellé lövök. If only my aim was always that good. If only my aim was always that good.
Át! Van-e még mit fejlődni? I'd like to compete at archery. Again? But you only finished shooting a while ago. What's it to be? Longbow or crossbow? Bow. Hosszú így. Alright. Örülök neki, tudunk gyakorolni. Nekem sem megér ez a 20. Tessék. I'll see how much I have. Yeah, here it is. So, Az öreg is jól keres. Wait a while until I get the other archers. Meanwhile, you can get ready and wait for the signal. Utolsó próbálkozás. Ha ma se sikerül, akkor ma se sikerül. And loose. Mi a baj? Did you see that, lads? He just up and left. Stop. Stop. És mi van? Na bazd meg, most mi van? És mi történt? I'd like to compete at archery. Again? But you only finished shooting a while ago. What's it to be? Longbow or crossbow? Maybe longbow? All right. What do you feel up to? Because it's not going to be free. Hang on. Már nincsen sok pénzünk, csak mondom. Yeah, here it is. So, can we start? Wait a while until I get the other archers. Meanwhile, you can get ready and wait for the signal. Get in line. And loose. Most mi van? Bebugolt, bazd meg. Hát jó van. Csezd meg akkor. Ácsbajtánk fönt van, jó. Versenyévesző. X. Várjál? Egész sokat ér. Nem dobjuk el. Rövid lánckabátot már föl tudjuk venni, látod? Ez legalizálódott. Jó. Hogy állunk? Itt van a tábor. Mutolunk egy jót, de először tanuljunk. Könyvek. Maraton. Jó sok idő, bazd meg. Hajrá. Ez lopástan az ételből. Vajon engedik, hogy aludjak vajon? Szerintetek? Nem lesz kajám, mi?
Ó, picsába, azt hittem, minden lehet lopni. Próbálj meg aludni idáig. Jó. Engedte. Jó, éhesek vagyunk, mint a farkas. Engedj, hogy innen vegyek. Hey, that's our food. You'd better pay me compensation. You're lost then. We could have sorted this out peacefully. Ez hülye, bazd meg. You're no match for us, fucker. Hát ez hülye, bazd meg. Nincsen baj. Semmi baj, bazd meg! Semmi baj! Véletlenül se szedjek onnan, ugye? Ne, Isten őriz, hogy egyek egyet. Anyátokat. Komolyan mondtam. Ez a játék, bazd meg, ez... Szavak nincsenek néha rá, bazd meg. Menjünk tovább. Faszom. Most mit tudok csinálni? Jaj, szedtem a kaját, szedtél a kajámból, ezért most meghalsz. Úrva anyátok. Komolyan mondom. Ez nagyon durán fölkúr ebben a játékban, megmondom őszintén. Ez az ostobaság. Na mindegy. Nem érted fölajánlja, hogy te fizesd már ki a kaját. Itt van 4 grosen. Vagy nem tudod tőlük megkérdezni, hogy te vehetnék a kajátokból? Persze, egy kis pénzért. És azt mondja, hogy 50 grosen. Most mondtam egy magas árat. És azt mondja neki, hogy oké. És onnantól kezdve tőlük szedhetsz kaját. Érted? Nem. Nem, ilyen nincsen, bazd meg. Ilyen nincs. Az van, hogy te ellenség vagy, és meg kell ölni téged. Mert mertél szedni a kajánkból. Mi ez a hely? Malom? Bérelt segítő beszél. Hogy itt van a bika. Ó, nekem nagyon kurvára kéne ennem valamit. Semmi kajám nincsen, semmi kajám. Gondoltam, hogy nem tudok lopni vagy kaját, de itt sincs semmi. Az, hogy bemegyünk, akkor probléma van. Látod? Nem tudok mit csinálni, bazd meg. Ilyen fogunk dögleni a picsába.
Nincs semmi kaja, nincs semmi lehetőségünk. Itt semmi kaja nincs. Hát menjünk a mút felé. Hát ilyen halunk, akkor ilyen halunk, bazd meg. Jó van, nyugodjál már le, bazd meg. Hova megyünk egyébként? Arra? Az... Táberre, igen. Át kell vágnunk arra. Azt nézem, milyen növények lehetnek itt. Ez a nő. Aha. Figyelj! Beszélgessünk. Thank you once again for saving Sir Hans's life and mine. I promised I'd pay you back, and I keep my word. So please accept this token of gratitude on behalf of me and Sir Hans. Thank you, Henry. You're an honorable man who doesn't make promises lightly. Itt ne tudtunk kapni kaját. For Pavlena. And since you're here, would you help an old woman with something? It's about Pavlena. Mi történt? My daughter Pavlena. Remember her? She was here when I was... Igen, emlékszem rá. I remember. What's wrong with her? She's missing. Eltűnt. It's not like her to be wandering around like that. She goes to Troskovitz to sell baskets, but she knows I can't manage on my own, so she never stays away for long. These old eyes of mine can't see nothing much. Pavlena has to take care of me. She's a good girl, that lass of mine. I'm very worried about her. You understand? What if something's happened to her? God forbid. I can't look for her myself, but you could. I know I'm asking a lot of you, but I've no one else to turn to. All right, good wife. Megkeressük a leányt. I'll try to find Pavlena for you. Thank you, Henry. If I was you, I'd ask in Troskovitz. That's where she was heading last time I saw her. And if she arrived, someone must have seen her. And you can look in the hut in her place in the loft. She keeps her things there. My old legs ain't up to climbing stairs, but you might find some clues there. Jó. Kaja! Ez az! Kaja! Jó kis lencse főzelék, vagy nem tudom mi ez. Úgy néz ki. Ez az, ez kellett nekünk. Most
Hogy állunk idővel? Jól állunk idővel. Még tudunk enni egyet. Együnk és nincsen más semmi benne? Na. Egy fiú kalapja. Or did someone leave it here? She's got unfinished work here. Itt semmi nincsen. To run away, she'd have taken them with her. Azonnal jöttem, bazd meg. Igen. Ez az ahonnan jöttem. Először mutolunk egyet. Mindenképp. Az is kinyitja ugye a küldetést, úgyhogy muszáj. És utána elmegyünk cigánytáborba. Hogy legyen oda is gyors utazásunk igazából. Mutolni kell. Nem úgy működik, hogy csak úgy. Érted? Tü-tü-tü. Itt lesznek kutyák. Erre. Mehetnénk, de erre múltkor szopás volt. De nem arra, erre. Így. Lesznek kutyák. És múltkor voltak. Dü-tü-tü. Dü-dü-dü-tü-tü. Dü-tü-tü. I'll beat you to a bloody pulp, fucker! No, you don't. I yield. Mercy. Ilyen nincsen. Ja. Something lying over there. I hope it's not Mark. Dead. And robbed of everything. Just like Capon left him. There's no trace of Mark. Ezt kérem, azt kérem. A többi az nem érdekes, jó? Aha. Nice bit of venison. Something took a good bite of it. Could Mutt have been here? Mutt's nowhere Igen. around. Someone must have taken him in. Kérdeznék a hülyes asszonytól mutat, bazd meg. Maybe I should ask her whether she's seen him. És mehetünk vissza hozzá. Jó? Nem? Nem. Nem. Vagy most itt van mellettünk, nem messze? Kurva messze van, de itt van gyors utazás.
Megyünk tovább, megyünk tovább, megyünk tovább, jó? Megyünk tovább a cigánytáborba. Ahhoz, hogy eljussunk a cigánytáborba. Hát... itt ugye nem tudunk átjutni. Vagy itt körbe megyünk itt. Megpróbálunk följutni. Vagy egyébként a fordított irányból. Nehéz följutni. Már lehetetlen. De megpróbálkozunk, jó? Pont az öregasszony kell neki, érted? Pont az öregasszony. Mehetünk erre. Jó, múltkor is erre mentünk. Fel tudok menni? Igen. Itt van egy út. Hát... olyasmi, mint egy út, igen. Dü-dü-dü. Aha. Megmondom őszintén, még sose gondoltam már, hogy ezt a fát így használjam. Ez így most jutott eszembe. Itt hol vagyunk egyáltalán? Szinte lehetetlen ezen az keresztül átjutni oda szerintem. Hát ott totál rossz felé jövünk egyébként. Itt szaladgáltunk. Nem? Ez egy jó kis lábtörést azért. Biztosan biztos összeszedtem. Pokaficamot. Na, most már tudjuk használni ezt. Oké, ez a közönséges kalapács, ez tompa sebzésben sokkal jobb. És mi van akkor, hogyha a kalapácsra megyünk rá? Nagyon kíváncsi vagyok, milyen lenne a kalapács. Próbáljuk meg. Bazd meg ide, hogyan az anyámba oldjuk meg azt, hogy eljussak oda. Óriási kerülővel.
már éhes, bazd meg. Alig kitettük a lábunkat. Öregasszonytól már éhes. És semmi kajám nincsen. Persze, hogy nincs. Hát el kell ütni a cigánytáborba, és akkor jók lennénk. Hát nem erre. Vagy hát végül is... Szerintem ott nem tudunk átjutni. Itt van egy... csak így itt nem lehet átmenni. Át tudtam jutni? Az anyád úristen itt. Múltkor mennyit szoptunk itt. Gyerekek. Ez a játék, ez csal. Komolyan mondom. Veled kéne beszéljek, de most iszonyatosan éhes vagyok, úgyhogy eszünk valami jót. Üdvözlök mindenkit, meg kéne találnunk a gyorsítási pontot. Csá. Ez lopásnak számít? Igen. Jó kis kocka. Kereskedő. Arcmosás. Étellopás. Lókereskedő. Megvan a pont. Ez számít. És van egy a cigányoknak egy küldetése, mert totál nem foglalkoztunk múltkor, most fogunk foglalkozni. Annyi küldetésünk lesz, hogy el fogunk benne gebedni. Nomád, igen. Kaját adj. Főzött birkahús. Szállított csirke, meg ilyenek. Annyiba is kerül. Milyen ez? 4. Szállított csirke? Legyen szállított diszt. Energia -6. Jó. Ezen kívül mit van még? Túl kell neked eladni dolgokat. Igen, igen. Igen. Azt nem adom el. Ezt eladom. Ezt is. Nem. Igen. Nézd csak micsoda vasfazék. De azt is el lehet adni. De ennél jobb. De ennél ez is jobb. Várjuk ezzel, jó? Az lehet, hogy jól néz ki. Egyszerűen azért. Ez nincsen rajtunk, pedig ez rajtunk lehetne. Olasz lánci, meg ilyenek, ezekkel várjunk egy kicsit még. Milánói. Érdekes, hogy ő is látja a lopottat. Úgy értem, hogy őt érdekli. Most nagyon rasszista volt? Ezt elolvastuk. Jó.
Van 5 darab ilyenünk, 6 darab ilyenünk. Ezt add el. Ezt is add el. Ebből adjál el egyet. Faszenet add el, soha nem használtuk. Lehet, hogy fog kelleni, de most nem kell. Nyugodtan add el a lándzsa képzést, úgyse fogjuk használni. Nincsen cipő, de normális cipő véletlenül. Nincs. Így is kapunk 118-at, ami nem valami sok. A szaká... nem, a kalapács jöjjön ide. Igen. Itt semmi nincsen. Itt, ezen a fión csak egy tör van. Semmi más. Meg egy fákja, az még lehet. Ennyi. Itt pedig... felpakoljuk az áttörő nyilvesszőt, bár jó lenne, ha nem ez lenne, hanem mindegy. Bika felség, azt hittem bika here. Itt ezt fölpakolhatjuk. Nagyon is. Itt a rövid láncing az sima melvértet nem rakhatom föl. Az olasz láncinget ezt eladhatjuk. Jó. Itt a hímzett csukját nem tudom, én nem raktam föl. Mert ugyanaz, és akkor inkább ezt üssék, mint ezt. Igazából ennyi. Ez a sisa pedig jól néz ki. Hát... nem tudom, lehet, hogy azt a 4 védelmet... beáldozzuk a jól kinézésért, nem? Ez jöhet, mert ez plusz 4 védelem. Vissza is nyertük, amit a sisakon elvesztettünk. Ezeket kéne felrakni, csak nem tudom, mert még mindig lopott kézet mutat. Az a baj. Igen. Oké, beszélgessünk egymással. Adjunk el cuccokat, jó? Szeretnénk eladni ezt. Ezt. Van itt mondjuk egy morosdás melvért, ami nem lopott. 56 plusz védelem. Az mindenféleképpen fölmehet. Ezt is add el. Ezt rakjuk fel. 56. Jó. Geld is a schöne Welt. Oké. Beszélünk kéne. Egyrészt fel kéne vennünk ezt a... Igen. Na beszéljünk a Vajdával. It's you, Gajo. Aranka's prophecy is coming true. What? What Gajo? Gajo. To save our family from this disaster. Save how? What are you talking about? Slow down and tell me what happened.
How can I slow down Gajo when my Shea Marika is gone? My Elment. daughter gone. Her empty tent is all that is left of her. Kicsoda? Marika's prophecy is true. You must help. Milyen profécia? Miri Romney had vision, and she described a Gajo just like you. She said a stranger coming, not like us, different. And he will help our family, our honor. And I believe her every word. She's never wrong, Shosha. How can I help you? How do you think? You must find her and bring her back. Do you think in that forest maybe something could have... No, I'm sure. Do not invite evil. Such lava can come true. So she disappeared out of the blue? On my honor as voivode of this camp. One moment she's here, next moment gone. We search for her, but not find. Then Aranga has vision. So we wait for Gajo, who will help us. Jó, ki jö? Waiting is over. It's written in stars and how birds fly. I know nothing of such things, but everything Aranka says is true. Értem, világos Aranka, mint mond, az igaz. Világos, értem. Csak mondd már a lényeget, baszki. I'll help you. I'm sure we'll find her. Dear God, I know something good will happen the moment when I see you. But hold Ki on. tűnt el? You have to tell me more about Marika. Marika? Where and when did you last see her? It has been 2 days. We even follow her tracks past her woman's hut and then on towards Apollonia. You mean Bajana, the herbalist? She didn't advise you? I do not know the Johanni's name, but I know she does not like nomads. She says she don't know anything, and if she knows... Megint el kell az öreg asszony. Hallod, a szálak az öreg asszonynál tevődnek össze. Ideig is gondoltam, hogy valami boszorkány lehet. Voivod, I know it's hard to accept, but could your daughter have been... No! But... I said no! I just mean... I am Voivod, and that means I am wisest in all camp. I have letter of safe conduct from the king, guaranteeing safety and freedom for my camp. And when I know something, I know it. Tana? Where's her tent? Maybe I can find something in there that'll help with the search. We look through everything here. That's Zeratu. Nothing. Still, I'd at least give it a try. Mishto. But don't waste time. Marika, she sleep under a kind of oilcloth right next to Aranka's shop. She always liked the open air. I think I know everything I need to know. Please, find Marika and bring her back. See you soon, my friend. Jó. Annyi küldetésünk van, hogy... Még egyszer. Aha. Menjünk oda először. Itt egy gyógynövényes asszony, Aranka, várjál. Kereskedjünk. Baba, mennyi pénzünk van? Hosszar. Tulajdonképpen nincsen. Fájdalomcsillapító főzetni. Nincsen? Körömvirág? Ezt már ismerjük? Holt fényletsze, baba készítő méreg. Bane méreg. Fú.
Bazd meg. Életvize. Hát most ezzel nem tudok mit kezdeni sajnos. Nincs annyi pénzünk. Beszélgessünk. It is you, Charges. What are you talking about? You are that chavo from my dream. Én vagyok, igen, én vagyok, akit megjósolt a banya. Én vagyok. Friend of the Roma with clear eyes. The one who has suffered much. A stranger to take on the task that shall unite our familia once again. Or divide us forever. The Voivod already told me about the prophecy. Then you know what needs to be done, Frau. Do you have any idea where Marika might be? Dear boy, the crystal ball is cloudy. The smoke from the herbs goes with the breeze. And the flight of the birds? No, that cannot be relied on. Can you really divine things from bird flight? As sure as my name is Aranka. But wait, there is one thing. Last night I dreamt of a city of rocks. A city of rocks? What does that mean? I can only say what I saw. Nothing more. Aha. Értem, sokat segítették, köszönöm szépen. Jó. Nem itt? Olyan már. Oké. Nice scarf. Must have belonged to Marika. Mhm. Aha. Értem. Akkor most az a feladat, hogy elmenjünk az öregasszonyhoz. Ki hitte volna. Az öregasszonyhoz megyünk mindenért oda. Jó. Hát menjünk vissza az öregasszonyhoz, de gyors utazással, bazd meg. Csak hogy körbe akar majd menni, mi? Akkor pedig inkább beszéljünk a izével. Harci kiképzővel. Csak gyakoroljunk. Csak félek, hogy ő karddal fog harcolni. Úgy mondjuk eléggé rossz a HP-m.
beszélgessünk. Can you show me how you pull off some of your feats of strength? I don't know. You mean you don't know how to hand out slaps? Or just how to follow one up? Well, I'm not a complete beginner. And I'm not as interested in slaps as I am in swordsmanship and wrestling. Ez kimondott a kardvívás. I could help with that. I wouldn't want to beat a dead horse, after all. You know what I mean, right? I understand. I'll try not to disappoint you. And I'd be grateful if you'd make time for me, Master. Of course I'll show you what I know. But you can't be stingy, my friend. I understand. Don't worry. I'll pay you. Nehéz fegyverek. I'd like to learn how to handle an axe or a mace. Ez az. Excellent choice. The cudgel's my personal favorite. It's great at short range. The cudgel? An axe, mace, hammer, it doesn't matter. As soon as you break your opponent's first bone, you'll make him think twice about retaliating. Come on, let's go and kick up some dust. Jó. Nagyon jó. Ennek örülök. Kicsit sikeresen van perkpontunk? Van. Mi az, hogy főszint, emlékezetes, retteget, ne a kurva anyád. Bosszúhajtja. Körülbelül magasabb, mint 20, a páncélod 15-tel magasabbnak számít. Szerintem legyen ez, bár ez is elég rossz. Képességek, tudomány, párna. Ja. Gyorsabban tudunk tanulni. Túlélés, vándor. Jó, rossz minőség ágyak jobb minőségnek számítanak. Nagyon jó. Zárfertőlő az semmi hanggal nem jár. Céllövészet, az is nagyon jó. Stabil célzás. Azt is kérem szépen. Nagyon jó. Haladunk szépen gyerekek. Nem lehet azt mondani, hogy nem. Kurvára aludnunk kéne. Csak nem tudom, hol tudnák aludni. Nék. Te boltos vagy, nem? When's the last time I ate something? Igen. Ott kint tudunk aludni. Igen, emlékszem. Van kockázó hely. Ott kint tudunk aludni. Nem arra, hanem erre. Elmegyünk abba ahhoz a táborhoz, ahol van valami csávó. Ott is megszerzünk a gyorsítási pontot. Utána megpróbálunk harcolni azokkal, akik a táborunkat megtámadták. És akkor így menjünk körbe. Vissza az öregasszonyhoz. Jó, majd eszel mindjárt. Lehet, hogy ott lesz kaja. Itt. Van is. Azt mondja, lopni. Mentsük el. Együnk még egyet. Együnk még egyet. Most még nincs értelme aludni. Üljünk le. Tanuljunk. Könyvek. Élete nyerekben, teljes rugalmassága, szakképzett. Igen.
Beszéd. Milyen ez? Ott van, hogy milyen hosszú. Az 4 órás? Hát 5 óráig tart nekünk. Jó. Élet a nyerekben. Az most még nem annyira kell. Ügyesség, ez jó. Mi a baj? Éhes vagyok? Már megint? Hát most tettem, bazd meg. Lehet, hogy fájdalom miatt? Van ez. Éjfélig, jó. Aludjunk. 8-ig. Jó. Amelyik küldetés most hirtelen eszembe jutott, hogy az egereket kioffoljuk. Helyette beteszünk mutat. Rossz vér, rossz vér. Harci képzést is offoljuk. Ez a 3 küldetés, ez nagyjából egyben van. Egy helyen van, szerintem. Minden esetre a nyomok ugyanoda vezetnek az öregasszonyhoz. Csak mondom. Mind a 3 esetben. Milyen a meglepő. Nem igaz? Véletlenül. Fürgeállás. Kitérések. Nem csinálok kitéréseket. Legyen ez. Jó. Mentés. És akkor megyünk tovább. Az úton, amelyet kijelölt számunkra a sors. Az a baj, hogy úgyis azért csináljuk ezt, mert ha most gyorsaznánk, akkor így körbevinne minket. Szóval akkor már megyünk mi körbe ide, még rossz felé megyek. Kurvára rossz felé. Itt kellett érnünk valahol. Valahol erre. Hol? Itt valahol. Erre? Arra? Arra? Igen, de itt ebbe az irányba. Tehát erre. De le kell jönnünk erre.
Aha. Beszélnénk itt a lókereskedővel, de nem fogok. Erre kell mennünk, jó. Igen, hát azért a szúrás az azért nagyon jó cucc volt a kardnál. És az, hogy kiütjük a szúrást egy teljes mértékben, az eléggé gáz. Na hát ez van. Erre nem? Vagy mehetünk erre? Mehetünk erre. De hát valamit valamiért, nem igaz? Akkor jöttünk volna úgyis. Most egy teljesen rossz felé jövök. Nem. Jó felé jövök. Erre. Arra. Aha. Grosen. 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 Jó. Itt van egy szerencsétlen. This one drowned too. Ezt mind elvisszük. Gondoltam, itt van valami érdekes, de nincs. Lesz elméletileg itt egy tábor. Múltkor volt. És ott volt egy gyorsodási pont is. Itt. Így van. Na a fickó most nincs itt, ez érdekes. Ha. Szóval erre megyünk vissza akkor. Ott van egy. Hát talán meg tudjuk találni a ládában az ott hagyó dolgokat, de hát van esély nem. Ne próbáld meg, nem igaz? Ha most kipróbáljuk, hogy mit tudunk elérni magunktól. Itt van egy i. Az i-nál viszont az izét kéne felrakni. A átütő nyilvesszőt. Mented? Nem találom el, bazd meg! Vagy mi a fasz? Mi történik? Semmi baj. Nem sebeztem, bazd meg a... Miért nem sebeztem?
I'm all yours. Rise out. Jó. Végül is leütöttem. De megmondom őszintén, nem vagyok annyira elégedett ezzel a fegyverrel. Úgyhogy váltsunk a izére, jó? Szakállas fejszére. Átütőnyilvessző, jó? Pénz, kaja, köszönöm. Az pedig valami fegyver. Ezt elvisszük. Van valami élelmiszer, amit ha bekajálok, akkor mondjuk nem fogunk meghalni? Energia. Ígyunk egy kis izét, nagyon jó. Lőjünk nyíllal, mit szóltok hozzá? Hát totálisan nem lövök el odaig, ameddig kéne. Jó, semmi baj. Oké. Végül is ez taktikusan nem volt olyan rossz. Nem azt mondom, hogy ezt nem lehetett volna jobban megcsinálni. Szakállas fejszél, ez a mi esetünkben egész sokat ér. Vas nagyon jó. És egy kis holdfény nagyon jó. Kis pia. Semmiféle gyógyítónk nincsen. Ezek még nem azok voltak, akik a táborban vannak, csak mondom. Elnézésemet kéred? Hát, Ed! Sokba fog ez neked kerülni. Mondom őszintén, ebben a pillanatban nem úgy látom, hogy lesz ebből Baldur's Gate 3, de na szóval mehetünk tovább. Ott van a tábor, ahol voltunk, ahol megöltek minket, és rengetegen vannak ott. Megpróbáljuk, ja. Elvisszük. Nightwick, nagyon jó. Szarvasbőr.
Jó, hát lószar nincs itt egyébként. Mit csinál az a Nightwick? Az mit csinál? Jobban láttak a sötétben. Ez elég borzalmas volt, úgy emlékszem. Táplálkozás. Ez a baj, hogy részek szarok leszünk, hogyha ezt így csinálom. Kurvára kéne egy főzet, bazd meg. El fogunk halni. Ezektől. Nem baj, legalább van egy kis izé. Nem igaz? Banditáknak nincsen kegyelem, bazd meg. Mert hátba szúrnak megadja magát, aztán megnézheted, mit kapsz tőle ajándékba. Nem bízunk bennük egy pillanatig se. Totál mellé lőttem. Ezt eltalálta. Ez mellé. Igen. Kötés az jöhet. 2 meghalt. Vannak még van ő. Meg lesz egy, hogy hívják, aki fedve van. Alszik akarom mondani. Jó, elmentem a játékot. Előveszed? Hogy föllelkesültél hirtelen, bazd meg? Tudod miért? Mindannyian tudjuk, hogy miért. Attack! Everyone, get over here! Useless! Az anyád! Fuck that! No chance! Mercy! Leave me be! Igen? Jó, meghajtam. Gyönyörű volt. Milyen fegyvered volt? Vadászkard. Jobbat csinálok.
Munkos volt még egész sokat ért. Ja. Egyéb az meg. Ebből nem szedett rá a kanálra, csak mondom. Igen, itt mi van bent? Semmi. Eltemették a embereinket. Itt mentünk be a vízbe valahol. Na, nincs nyoma. Jó. Itt van némi a lehetőség. Csak nyisd ki egyszerűen. Jó, azt elvisszük, az nem érde. Úristen, micsoda kapucné. Bádok keresztül, zománcozott bros. Grosen. Asztarolt élet. Hímzett kabát. Miket találunk itt, gyerekek? Bádok kereszt, zománcozott bro. Melyikért többet? Ezt föl tudod egyet rakni? Ez többet ér. Aha. Oké. Sziasztok, pacik! Kár, hogy el kell titeket lopjalak ahhoz, hogy jók legyünk. Na, itt hagytam a cuccot. Itt. Benne van! Benne van! Minden benne van! Benne van a grosen. Meg a kocka. A gyűrűt azt sajnos nem raktam be ide. Benne volt! Hülye vagy? Hát ez kurva jó. Nagyon jó. Na, viszont ez azt jelenti, hogy van lovunk, nem? Igen. E 42-es sebessége, de ezek a mi lovaink egyébként, csak mondom neked. Tehát igazából ez nem lopás. Csak mondom. Felismerem. Ő a miénk. Persze felismerem, ez a miénk egyértelműen. Megtanultad lovaglás, azt mondja. Most? Jó. Ne kell annyira, nem kell annyira. Szépen, nyugodtan, kurvára gyógyulnunk kéne. Nagyon fárad, nagyon meg vagyunk sérülve. Te ki vagy? Hey? Fuck you, whoreson! Ah! Az anyád! Azt a kurva! Ő egy keményebb vágású csávó, bazd meg! Ő nem szaragurigázott. Nem mentettem előtte a játékot. Nyilván nem mentettem előtte a játékot.
Azt hittem, hogy vadász. Ő már nem szaralak volt, bazd meg. Ő oda csapott. Elmentjük a játékot. Gyertek. Anyám! A vételedlen Ne! Kurva anyád. Nem baj. Most legalább... az a baj, hogy nagyon szorul állunk a HP-val, nem csoda, hogy meghalunk a picsába. Egy holdfény, az belefér. És részek vagyunk, de nem baj. A picsába. Ez nagyon nem lesz jó. Én meghalunk. Ez a csávó, ez első csávóval nem bírunk, úgyhogy ez is itt van. Ez így nem jó. Megint kurvanyázni fogok, igen. Elképzelhető. I've been waiting for you. Do it. Ha ketten vannak, úgy semmi esélyünk. Biztos, hogy nem. Hagyjad, bazd meg. Ez még képzetlenek vagyunk. Show your stuff. They're no match for us, fucker. No, you don't. Nézd meg, 2 ütéssel. 2 ütéssel. A kurva életben. Halljál meg. Meghalt. Oké, 1. Kell a mindenféleképpen kell a képzés. Ja. Igen, ezek már sokkal keményebbek voltak a kurványukat. Igen, sör, igen, ez is jöhet, az is jöhet. Jó kell betalálni, és akkor végig gyorsan el lehet őket intézni, csak akkor mind a ketten itt taktarakolnak mellettem, akkor nehéz. Elvisszük. Azt is. Jó.
rohadtul kéne ital, meg ilyenek. Nagyon sok minden van most nálunk. Azokat el lehetne adni. Az őr vagy bandita? She's dead. Maybe I should bring some. What are you doing? No, you don't. Fuck. Semmi baj. Nem már! A kurva életbe! Hát nem hiszem el. Nem mentettem el utána! Fazd meg! Hogy lehetek ekkora fasz? De komolyan. Halljál meg. Picsába. Elmentem a játékot. Fú, gyerekek. Ilyen hülyeséget csinálok, hogy nem mentem el. Azt tud a legjobban fölkúrni. A saját hülyeségem. Igen. Jó, meg vagyunk. Elmentem. Faszomat már. Az a zsoldosabban kurva sok érték volt, ezért akartam megölni. Jó volt a páncélzata nagyon. Ezért gondoltam, hogy megpróbáljuk megölni. Most nem tudom, ki jön. Ez egy őr. Ez sokkal rosszabb felszerelésű, de ez is egy zsoldos. Watch it with that weapon. You hit me. Get the fuck. Ez is kemény, mint a szar. Hű, alig... Tulajdonképpen nem is sebzek rajta. Nem is véres. Show your stuff. No chance. Valóban úgy látom, hogy semmi esély. Magam is. Az a csávó, bazd meg, akit múltkor évekig izéltünk, kergettünk. Íjjal. És ami hasonló volt. Csak a pénzt vesszük el, meg a szállítottal már. Hű, gyerekek, itt olyan... Úgy érzem, hogy... Kéne valamit csinálni. Így fogalmazzák.
A nőnek holttestét meg sem néztük, várjál. Jó, legalább van egy kis valamilyen pénzzel. Nagyon nem kéne meghalni, gondolom őszintén. Nem akarom, nem küzdünk senkivel, hülye vagy. Ötletem nincs, merre vagyunk. Totál rossz felé jöttem, bazd meg. A lehető... Nem tudtam volna rosszabb felé jönni. Állj meg. Szálljál kell el. Jó. Végül is... egy kis mosakodás nem árthat. Hogy állunk idővel? Aludjunk 19... Aludjunk eddig. Már 50%-os HP. Jó, nagyon jó. És nem jöttünk ide jobb állapotban, mint ahogy múltkor voltunk. Beszéljünk az öreg asszonnyal. Have you seen a stray dog around? I thought he was dead, but he's likely still alive. I'm sorry. Először a kutya. Do you have any idea where else he might have gone? If I were a dog, I'd go to where there's food. There are plenty of fishermen around the pond, and they're always throwing out leftovers at the tavern. Ha én kutya volnék, mindig csak csontot rágnék. You wouldn't be the first or the last. There's a whole pack of wolves near Samin these days. Maybe your dog's gone feral and is running around with them. Thanks. I'm looking for Marika. I heard you know her. I do. I know her quite well, in fact. But what do you want from her? She's lost, and I'm trying to find her. Henry, I think you'd best leave her alone. Why? If she's in danger, I can help her. Marika was here with her lover, but he was in rough shape. Blood everywhere. What? Her lover? What happened? With Bohush from Samin. Poor girl. She was terribly afraid of something. I begged them to stay here. Said they were in no danger here. But nothing came of it. I went to pick some herbs, and when I came back, they were gone. Do you know who she was so afraid of? Everyone, as far as I know. Her own family and the people of Samin. How come? Most didn't approve of her relationship with Bohush. Both families took it as an affront to their honor. But that's all I know. Do you know what happened to them? Sadly, I don't. Marika was... ez egy családi perpatva, nem tudom, bele akarunk-e menni ebbe. Nyilván bele, mert csillagos, úgyhogy belemegyünk. Do you have any idea where they might have gone? Marika told me a few times about a cave chamber in Apollonia, but I've never been there myself. In Apollonia? Mindenki az Apollónia felé ment, bazd meg. Mindenki. Mondom én, hogy ez az öreg asszonyt az ellátó, vagy én nem tudom micsoda. Központi személy, bazd meg. I hope they made it. Do you know where exactly it is? I do.
You start from Trotsky and go in the direction where the woodcutters cleared the biggest gap in the forest. The entrance should be somewhere on the right side of the valley. There should be one little rock wedged between two big ones. I remember that because Marika told me that she sometimes feels just as small, like she's stuck between two big worlds. Thank you. Világos. I'll try to find her there. Well, that's all I know about her, lad. All right. Thanks for your help. I wanted to ask you something else about Pavlena. I had a look in Pavlena's place in the loft. And? Did you find anything? I found a cap there. A man's cap. I don't suppose Pavlena would wear something like that. You're saying she had some young man here? I'd surely have noticed. I don't know, good wife. I'm just saying what I found. Could she have found herself a beau in Troskovitz? Nem idegesítem tovább, a öreg azt mondja, úgyse tud erről más semmit. Mi viszont mindjárt nem kell bemennünk ide, itt is látjuk. Azt mondja, gyártás, nem tudunk. Csak kamilla főzet van. Arra van esély, hogy talán az öreg asszonynál itt a titokban van recept. Nad. Vagy valami. Nincs. Oké, itt. Hát csak ilyenek vannak. Azt nem viszem el. Ezeket most hiába szedem le. Nem ér semmit. Aludhatnunk egyébként, csak éhesek leszünk, mint a fene. De aludjunk. Nem tudok tovább aludni, miért nem? Jó, akkor pedig nem. Akkor ülj le. Kis sámlira. És tanulunk. Tanuljuk ezt. Na, örülök, kedves Wolf. Sikerült akkor a dolog. Azt hittem, hogy az az ilyen ágyam. Nem ott van az ágyam? Akkor hol az ágyam? Ott fönt. Ez? Ja, nem gondoltam volna, megmondom őszintén, hogy ez a mi ágyunk. Alvás. Főztél valamit, asszony? Nem. Jó, akkor együnk. Hát ezt kidobjuk. Ezt még talán megehetném, de nem fogom. Inkább diózunk. Meg szárított csirkézek. Még egyet. Halama.
Jó. Talán megeszi a kutya. Jó. Tulajdonképpen minden út Rómába vezet. Muthoz érdeklődni kéne mindenhol. Itt. Nem mut. Itt. Menjünk el oda. És akkor ott meg fogjuk tudni a... Azt tudjuk, hogy itt nincsen a mut. Várjál. Úgyhogy oda el sem megyek. A halászhoz menjünk. Azt mondja, boldog ember. Hát... én is boldog lennék. Ha lenne miért, ugye? Először kereskedjünk. Mennyi pénzed van? Van, oké. Okay. Várjál. Jó, akkor ezt így csináljuk. Így. Váltani akarok erre. Most. Jó. Igen. Ez is. Falusi magyarófai. Szilvai. Jó, akkor váltunk ilyet. Durva nyilvesz. Jó, ezt eladjuk. Na, most már van, ezt már föl tudjuk venni. Úgyhogy ezt eladjuk. Hímzett kabátot eladom. Hozzá között tudunk fölvenni, azt nem. A lábvértek közül ezért valamit. Ez nem ér semmit. Milánóit még nem adhatom el. Bárdok keresztet eladjuk, fejfedőt eladjuk. Ezt is eladjuk, sört is eladom. Itt van, amit el tudok még adni, nem? Igen. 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 Bal szerencsés, úgyse fog jól látszani, súlyozott. Díszes kancsó, szarvasbőr, ezeket mind eladjuk. És akkor megnézhetjük, esetleg nála valamit tudunk vásárolni. És van értelme. Mézet kéne venni. És majd útközben figyelni kell, van-e mézadóhely. Mindenképp. Oké, köszönöm szépen. Nagyon sok mindent sikerült eladni. Megérte ugye a dolog. Meg kéne vásárolni, ha meg tudjuk vásárolni. Láttad, mit csinált? Ivott, baszki. De jó.
Nem, nagyon cuki volt. Ezt azt hittem utaz. Körömvirág főzet. Kutyahaj. Ja. Emésztésjavító főzet, az is jó. Szappan, nem olyan bák, az nem rossz. Az is jöhet. Oroszlán parfüm főzet is jöhet. Ez mindenképp kell. Oké, meglátjuk, hogy milyen cucc kell innen. Tudok kell adni még neked valamit? Ennyi nem kell ebből most egyelőre. Adjunk el 2-t. Jó sokat fizetünk érte, bazd meg. Könyvek. Körömvirág. Nagyon jó. Tudjuk, mit kell vele csinálni, nem kell aggódni. Leltár. Ide majd sok minden kell, majd pittypanktól kezdve feketen át. Ez meg. Azt is meg kell majd csinálni. Jó. Oroszlán parfüm. Zsája és menta kell hozzá, azt ma csinálhatunk. De először körömvirágfőzetet csinálunk, de valami irgalmatlan mennyiségbe kell. Csalán és körömvirág kell. És lehetőleg úgy kéne, hogy megvásároljuk. Nem tudom, mennyibe kerül a szállított. Lehet, hogy gyakorlás az felesleges a szállított. Mondjuk egész olcsó. És csalán. Egyáltalán nem drága, bazd meg. Na, akkor mehetünk le. Have you seen a young girl here? Her name is Pavlena. She wears a headscarf and sells baskets. Young Pavlena, a lovely girl she is. Brings us herbs from the forest sometimes. Try asking the woodcutters here in the village. She's been spending a lot of time with Roman. Young sweethearts. I'm happy for them. Romannál. Jó, akkor először foglalkozunk Romannal. Favágó. Hol lett a favágó? Vagy inkább nem, mert inkább ki tudja, mikor kell harcolni? Igazadom, hogy itt is van körömvirág, bazd meg. Nem kellett volna itt izélnünk, mindegy. Oké. Igen. Körömvirág. Készítsd elő. Hol is van ez? Még egyszer. 2 kell neki, igen, de mindig és szét kell őrölni a körömvirágot, igen. És víz kell neki. Ugye? Igen. Szóval víz. Csalán. Ez az első. Ez a 2.
Oké. Körömvirág. 1. Körömvirág. 2. És örlés. Tegyük bele. Fiola. Üst. Mindegy, örülünk annak, hogy van egy kevés valami. Majd még visszajövünk. Gyakorlunk. Lehet, hogy van perk pointunk, azt mondta? Játékos. Képe van. Képességek. Alkímia. Egyensúly titka. Ez jó, nagyon jó. Ha kicsit lassabban vesszük föl meg le, akkor az nem olyan nagy probléma. Ez nem, menekülő árnyék. Nem. Ez jó. Van még 2 pontom? Mire? Háború. Túlélővel szemben plusz képességek, ez nagyon jó, ez nagyon fog kelleni. Mindennél jobban, bazd meg. Nagyon jó, ez is jó. Ez mindegyik kurva jó. Hasznosabbaknak tűnnek ezek a nehéz fegyverek, perkek, mint a kardosak, megmondom őszintén. Merre megyünk? Arra megyünk. Figyelj, te... Beszélgessünk? Nem veled kéne, nem Pameláról kéne beszélnem veled. Egyébként. Érdekes, hogy nem engedi, hogy beszéljek a izéről. Arra. Várjál. Antis. Nem. Menjünk ki innen egyelőre. Azt, hogy nem vehetne van itt ez a létre. Várjál. Favágó, figyelj csak. What are you yelling for? What's going on? I'm looking for my friend Roman. He works with us in the woods and we need him now. But I can't find him. Have you seen him? I haven't met any Roman. If he's off again with that basket girl from Zhelyov. Are you talking about Pavlena? I'm looking for her. Aye, that's her. Roman's been teaching her about nature, if you get me. Where do you think Pavlena and Roman might be?
Not long ago, Roman was talking over a beer about how him and Pavlena wanted to leave and start a new life. Somewhere where no one knows her and her ma. You think they'd really do it? I took it all with a grain of salt, but after what he told me last time, anything is possible. For Christ's sake, he's got a whole house his pa left him. He wouldn't just leave it on account of her, would he? I don't know about Roman, but I've been at Pavlena's, and it didn't look like she was getting ready to leave. She might have done it in secret. She'd have reason enough. Believe me. Best to go and look in Roman's house. That should clear things up. All right. Let's go and take a look at Roman's. Great. That is, you can go there. Hang on. You said you two were friends. Why would I go there alone? For one thing, I have to work. And besides, how would it look if anyone saw me breaking down his door? My reputation would be ruined. Whereas you, no offense, you're a stranger. You don't have to worry about your work, do you? But me, I'd lose my livelihood. Oh, that's just great. All right. I'll go and have a look. After you search the place, come back and let me know what you found. I'll be around here somewhere. Aha. Hol van a háza? Ez az? Igen. Ez az, aha. Jó, hát akkor itt fölmegyünk. Nem véletlenül volt itt ez a létre, ez lehetett tudni, hogy ez nem hülyeségben van itt. De hát így ritkán csinál olyat, hogy csak úgy oda tesz szerint és nem használod. Lehetségesen nehéz lett volna kinyitni ezt. Aha. Mi van itt? Hétköznapi kabát. Van valami lopási lehetőség, de mi? Micsoda? Káposzta savanyúság. Üröm. Van itt minden, ami szemszájnak ingere, csak... minek? Nobody home. But maybe Pavlena was here. Huh? It's set for two. Freshly eaten. And there are the baskets Pavlena came here to sell. They were here for sure. Maybe they just went for a stroll. Dushko might know about their favorite spots. Aha. Női szalmakalap. Nem veszek semmit. Jó. F. Mentés. Na. Beszélgessünk. I searched Roman's house. What did you find? Now, there's no one there, but Pavlena had been there for sure. The table was set for two, and I found the baskets that she sells too. You're right. It sure does look like she was there. It can't have been long ago either. The food was still fresh. Any idea where they might have gone? Well, they've got a favorite spot down by the stream. You could try looking there. Where exactly? There's a ditch leading from Roman's house to the stream. Follow it down the hill. When you come to a place where the stream flows between the two big boulders, turn left and go straight. There it is, under an old linden tree. All right. Thank you. But, mind you don't walk into the middle of anything, awkward. And tell that lazy bastard to get his ass to work. I'm not going to do his work for him. Take care, friend. Héten rájtok a kangörcs, és akkor úgy döntött, hogy na most akkor lemegyünk a tölgyhöz? Érted?
Elképzelhető végül is. Mindenre van lehetőség. Mennyire van messze innen? Hát... Aha. This must be the place Dushko was telling me about. How the local lads bring their girls over here. Christ, there must have been a fight here. Aha. It's covered in blood. Used as a weapon, maybe. Aha. Itt miért nincsen fent a istenverte fegyver? Nem raktam fel, értem. This is surely Pavlena's. A piece of her dress. This doesn't look good. If I had Mutt here, I could let him sniff it. Oh well. Never mind. Jesus! Who's this? Someone must have killed him and buried him here by the woods. And the pigs dug him up. I should try and find out who's herding those pigs. Maybe they saw something. Aha. Egyre rosszabb. Greetings. I found a stray pig. That's great. I lost a sow somewhere. Where is she? Not so fast. It's munching on a corpse back there in the forest. Blessed Virgin! What corpse? I don't know. Never saw him before. Probably someone from the village. A young fella. Ginger hair. Christ above. That must be Roman. There ain't no other young redhead in the village. I saw him going through the glade with his girl. Oh, Christ. I think I'm gonna throw up. Did you say Roman was with a girl? Aye. With that young lass. What sells baskets Igen. sometimes. Pavlena? Aye, that's her. Oh, you think the girl might be mixed up with his death? I hope not. I'm trying to find her too. Have you seen anything suspicious going on around here? Suspicious? Like how? I don't know. Someone carrying or dragging something? That corpse didn't walk there on its own. Hang on now. I did see something a bit odd. One of the farmhands came from the woods in a big hurry. And he was carrying a spade. Which one of them was it? Straw! That is Slavobor. But everyone calls him Straw. He works on Yakish's farm. A big farmstead in the south of the village. Oh, do you think he could have killed Roman? Mostantól a faluban ez lesz a történet, hogy ölte meg. God's truth.
Volt már nyitás, még én nem voltam, itt nem tudom, kedves Wolf, hogy pontosan mikor mentél el. Sajnos nincs ott az időbélyeg. De lehet, hogy szeretnéd. Legyen egy márka narancs. Nem kell mindig koffeint tolni. Oké. 3, 2, 1. Egészségére mindenkinek. Bőven túl vagyunk a 6 órán. Ennél csak örülni tudok. Szóval ott tartottunk, hogy I'm always glad to see polite people like you. hogy mész, öcsém? Cheers. I hope you have an uneventful shift. Látod, hogy ment? Nem volt tanálva. Olyan tiszteletre méltó lesz? Igen, elképzelhető. Szervusz, mit csinálsz itt? Are you the one they call Straw? Yeah. Why? I know everything. I know you buried Roman's body in the woods. What? How could you? That's not true. It's no use trying to wriggle out of it. I have a witness. Shit. Fuck. I didn't want nothing to do with it, I swear. It's all that girl's fault. Where is Pavlena? I ain't telling you nothing. Take it easy. I don't want to do you any harm. I just wanted to know what really happened with Pavlena and Roman. No. It's no good. You know everything. You'll tell the bailiff and we'll swing for it. I can't just let you go. Fuck you, whoreson. I'll beat you to a bloody pulp, fucker. No chance. I'll kill you! Fuck you! What are you doing? Useless. An axe! A fat lot! Hey! Fuck that! Mercy! Spare me! Szóval? Had enough! Enough! Enough!
I'll tell you everything. We didn't want it to end like this, I swear. I'll tell you everything. Speak up! Well, it all began in the tavern. We were boozing with Yakish. Megint a hallod a kocsmában? But when he does, me and my brother go along too. Even though we're just his hired farmhands, he buys us wine. Igen. Yeah? Igen. He got drunk. He started remembering that day when his wife and son died. It happened during childbirth. And to this day, Yakish blames Bozhina, the herb woman, for it. She was Igen. I don't know if it was really her fault, but anyway, the boy died and she didn't baptize him, even though she had every right to do it. The little boy died unchristened, so his soul is damned for all eternity. That's not right. Now, save your bullshit for someone else. I'm done listening to your tales. Where's Pavlena? It was Yakish's fault. He wanted to get revenge on Bozhina, and my brother Ota got this idea into his head. We lay in wait for Pavlena. We followed her along the path to the pond, and then we jumped her. Only then her fella turned up, Roman. As soon as he saw us, he charged us like a wounded boar, and he held my brother by the throat and pounded him like a madman. So I grabbed a rock and smashed him over the head with it. I never seen so much blood. I didn't mean to kill him. I swear. God almighty. And what did you do with Pavlena? She was stunned when she saw what happened. So my brother grabbed her and dragged her into the rocks while I went to bury Roman. We couldn't just let her go after she'd seen everything. Where in the rocks? To the south of Zhelyov. There's a kind of gorge there. An abandoned poacher's hide with a ladder leading to it. I told you everything. What are you going to do with it? Well, you did a terrible thing. Now, the most important thing is to rescue Pavlena. Now, go. You can deal with your own conscience. Igen. Mennyire van messze? Kurva messze van. Hát. Ez egy lopás lesz. Oh my god. Ajajaj, merre? Hol? Hol van, bazd meg? Itt kell végig mennünk, hogy hogy? Mi a pöcsön van? Egy létre vagy szurdok. Ez lesz a szurdok. Igen.
Vagy létre vezet. Mi? Itt valahol? Én megpróbáltam nem megölni. Igazán. Stop there. Not another step. I warned you. Die. Várjál. Ezt próbálj meg máshogy. Lehet, hogy nem... Izére megyek, akkor nem hal meg. Son. Who the fuck are you? That's none of your business, you stinking coward. Let her go right now. Watch how you talk to me. If you hurt a hair on her head, your own mother won't recognize you when I'm done with you. I'll hut you to pieces and throw you to the pigs, like the filthy piece of dirt you are. Shut up and save your threats. You take one step towards me and I'll slit the girl's throat. And then I'll deal with you. I asked you who the hell you are. My name is Henry. I'm from Skalitz. And what the fuck do you want here, Henry of Skalitz? Who sent you? First, tell me who you are. We're Christians. We can talk things over, can't we? I'm... Otter. Easy now, Otter. Kurva. I never wanted it to end like this. You gotta believe me. I just wanted to give Pavlina a scare, but then that fool Roman got mixed up in it and... I never meant to kill anyone! Shit! Take it easy. Don't fucking tell me to take it easy! How did you get here? My dog Bristly was guarding the entrance. What did you do to him, you bastard? And where's my brother? He should have been here long ago. Talk, or I'll slit her throat. I chased your dog away. Bristly would never run from a chicken shit like you. You're bullshitting. You want me to slit her throat? No, calm down. Then stop lying to me. I let Straw go. He told me everything, and I let him run for it. You let him go? I did. Then maybe you have a chance of getting out of here alive. Why are you doing this? Why pick on Pavlina? It's Yakash's doing. Bozhena killed his son. He was always on about paying her back for it. And he's got a huge fucking farm and 2 daughters to marry off. He'd never give them to ordinary farmhands, unless he owed them a debt. So you did it to get into his good books? It was the only way. I don't want to spend my whole life shoveling shit. I don't know what more I can tell you. It's time for you to make your mind up. Look, let Pavlina go, and I swear I'll let you walk away unharmed. Well, you did let my brother go, if you're telling the truth. I swear, I did. But it's just not possible. She knows everything. She'll tell on me and I'll be fucked. Pavlina can say what she likes. But it'll make no difference if I have a word with Lord von Berghoff. Then you won't have to fear the bailiff or anyone else. What? You could do that? Sure. You can see I belong to the gentry. That could maybe work. Alright. I'll let her go. Alright. Just take it easy. You
Köszönöm. Köszönöm szépen. De nekem kellett megölni. Ez az. Ez az. Le akartam ölni én is. Jó van. Hál' Istennek, nem nekem kellett megtenni. You killed him. But he let you go. So what? He deserved nothing better. No, you're right. He had it coming. Yes, for what he did to Roman. I have to get out of here. Will you take me back home? We can go. I'll go with you. Good. I don't want to spend another moment here. Of course. Let's go then. Jó. Here we are. Pavlena's fine. Pavlena, let me look. Are you all right? I'm fine, Ma. They They abducted her. God almighty. Who would do such a thing? They were hired hands from Troskovitz. And did they do anything to you? No, they just tied me up. But they were Yakesh's hands. They would have killed me. Yakesh? I might have known he wouldn't leave us in peace. Hasn't he hurt us enough already? Isn't it enough that we have to live here because of him? Ma. I knew it would come to this. Henry, I need one last service from you. I'd be glad to help. Yakesh is to blame for everything. For us being driven out, for Pavlena being abducted. And for everything else. Everything leads back to him and his old hatred. We'll never have peace as long as he's alive. What are you trying to say? I want you to kill him. What? Are you serious? Hoppá! Yes. Hoppá, az öreg asszony! Or us. Understand. And I agree. I'll do what you ask. It's only right and just. You will? It really must have been the will of God that you crossed our path. Thank you, Henry. Nagyon szívesen. Öreg asszony. Semmi probléma, hogy meg ölnünk kell, meg gyilkolnunk neked, semmi baj. Szóval... Ott járunk, hogy kit kell megölni? Mehetünk vissza. Kit kell megölni? N? Figyelj. Igazából nincsen ellenemre az ilyen dolog. Csodálkozol rajta? Ő az, aha. Rajtuk segítenünk kéne, mert ők később előjönnek. Ugye? Mindenképpen segítenünk kell rajtuk. Hol az öreg asszony? Mert ugye... I came to apologize for the fight that me and Lord Capon started.
If we caused any damages, I'll take care of them. It's all water under the bridge. Mert ugye ők azt hiszem később előjönnek a táborban. Hogy hol a fenébe. So we're square. If you want to help me out, though, I do know something you could do. Igen. There's a group of humans at the table over there, and they want some food, but, well, I don't know. I'm scared of them. Should I kick them out? No, a guest's a guest, and coin's coin, but do you think you could serve them for me? Better to have a fella deal with them. All right. But I'm not sure I'll understand them. You'll manage. One of them speaks our language. But be quick about it. They're starting to make the locals nervous. Wojtek at the next table looks like he's about to pounce on them. And no more fighting. I want this to go smoothly. My thoughts is that we should be living in fear for our women in our own village. Right. Nobody's safe with that. The innkeeper said you wanted some food. Exactly. We do not want much. Just some bread and something beside. Maybe a bit of sausage. Do you have money? We have, and we pay for everything. On my name, not Vashko. Oké. Kolbász, kenyér. Kenyér. Kolbász. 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 Malopás lenne? Hát jó. Azt mondja, súlyosan sérült. Schuster készlet. Páncélkészlet. Szabókészlet. Kovácskészlet. Ez még ez túl sok nekünk. Mentés. Here you go. Thank you. I'm afraid we leave Ahesh without food. Korva, why are you even talking to them? They can go to hell. I wish you good appetite. Thanks, friend. I wouldn't exactly say friend. Mit mondott? Jót vágyott kívánott nekünk. Remélem nem mérgezte meg. You should get the fuck out of here. You hear me, you Hungarian pork sausage? Disznókolbász. Easy, fella. They just want to eat their food in peace and leave. You seem very sure about that. Last time you got into a brawl here yourself, and now you're going to preach to us about peace. Le van kolbászom. Oh shit. I say we smash their teeth in and be done with it. Erről jutott eszembe. Do you want to make a fool of yourself? You'd cry like a little girl after these warriors break every bone in your body. Last time, the only one crying was you, when you had shit thrown at you in the stocks. So stop acting tough and run along. Do I make myself clear, you cunt? Out, now! Jobb, ha megyünk, vagy leütöm. All right, we go. Picsa! Azt mondta, jobb, ha megyünk, vagy leütöm. Hey, where do you think you're going? Did you really just spit on me, you scum? He not mean it. He go too far. And who's gonna pay? We no eat anything. You take food back. So our food ain't the gentleman's taste, eh?
Maybe they'd rather wear it on their heads instead. Mit akarsz, te disznó? What about you, lad? Will you help us? Mit akarsz, te disznó? Leave them alone. You're defending those horse fuckers. Birds of a feather, eh? You don't even know who they are. You think I don't? They're fucking humans. They burn and pillage every village they come across, and you're standing up for them. You fucking traitor. Innkeeper, have you... Menjünk a táborba. Vagy nem fogom vissza magam, és az rossz lesz. Fuck. Why are you lying here? Did something happen to you? Hát, történnek ilyen dolgok itt. Itt a fiúk elintéztek egymás között a dolgokat, én megmosakszom. Aztán részemről ennyi. Jó. Elveszük a kenyeret, meg a kolbászokat. Ja. Próbáljuk játszani egy ott. Kockajátékos Filip. Figyelj csak, kockajátékos Filip. Kockázzunk egy ott. Jelvénnyel. Soldiers, of course. And do you have the badge for it? Mi az, hogy nincsen? Akkor jelvény nélkül. De van. Eladtam? Lehet, hogy eladtam. El akartam tartani egyet. Súlyozott kocka, menjen! Dob. Na várjál. Még elég jó. Bazd meg. 1600, nagyon szép. Aha, az is szép, 700 pont. Robjunk. Néznek minket? Majd meg akar verni. Éppen. Szerintem simán dolgok még egyet. Oké. Ugye növeli a kézügyességet. Az a játék. Úgyhogy mindenképpen játszunk pár kockát. Aha. Oké. Részemről ez így jó. Gyönyörű. Mindjárt behozza, bazd meg. És még dobsz.
Ez elég szép pont mondjuk. Hát mondjuk, ha vagy most nyered meg, vagy soha igazából. Szóval nem csodálom, hogy csinálod még. Ez már 2050. Hát akkor is meg kell próbálni, mert a 150-et szinte biztos, hogy megdobom. Hát én csak megalázzam még ezt is. Kockázunk még egyet. Jelvény nélkül. Még egyet. Igen. Hajrá. Igen. Jó. Még egyet. Azt mondom 400 pont, az 400 pont, jó az. Gyönyörű. 750. Ezt. Hát még. Gyönyörű. Tovább. Azt mondom, ez ennyi elég lesz. Kanyarból előz a fiú. És még dobsz. Komoly vagy. Oh, aye. We didn't have such dice when I was young. We shaped them out of clay and played with them. And they were rounded and didn't have any numbers on them. Hát 250 az nem sok, hogy dobjunk még nyugodtan. Az, hogy ő vezet egyelőre. Hát... az, hogy ő fog előle járni. Nem baj. Max visszanyeri a pénzt. Nem igaz? Még 450 kell neki. Jobban állunk, mint ő. Ezzel.
Gratulálok. Nagyon jó volt. Köszönöm szépen. Na szóval. Késő van már. Mindenféleképpen jó lenne, hogyha mindig lopottnak számít, de ez jobb, mint az. Ja, föl se vettem. Ja, értem. Kesztyű. Jó. Párnázott lábvédőt. Miről beszélsz? Aha. Nem tudom, micsoda az a baj. Együnk ilyet. És kóbász. Gyenge körömvirág fűzőből csak 2 van már. Csinálnunk kéne piát. Nem mehetünk a táborba. Ide tudnék berakni egyébként is szárítani, és akkor ott is marad? Lehet. Oké. Alkimia. Kirakjuk ezt, meg ezt. És akkor kell nekünk víz. Így van. Csalámból kell 1. Lerakjuk. Egy. Kettő. X. Körömvirág 1. Körömvirág 2. Örlés. Jó. Viola.
Üst. Sima körömvirág, jó az. Igen, egy kicsit túl sokáig főzted a csalántpalóban. Nem baj, ez így egész jó volt. Jó. Ja, most a nagyon nagy feladatunk az meg kell tanulnunk Marikát, aki abban az irányban van. Nehéz hozzájutnunk. Ilyen szempontból. Most lemehetnénk oda, hogy aztán visszajöjjünk ide. Ha legyen így. Ez szomorú. Nagyon-nagyon szomorú. Greetings, Master Guard. Ilyen udvarias embereket, azt mondta? Még sose sértettek meg ennyire. Dü. Üljünk le, és olvassunk. Éretenyerekben, nem, szakképzett kezek termékei, de kettő, jó. Alkímia. Hajrá! Mentés. Alvás. Marikázunk egy jót, oké? Okay? Ilyen 7 körükeljünk fel. Menjünk el Marikához. Marika után elkezdjük a Kovács küldetését, jó? Ez a Marika küldetés valószínűleg egy hosszabb küldetés lesz. Úgyhogy utána egyértelműen kovácsozunk. A mutot megkeressük utána, mert azért lóval még mindig kellemesebb lesz. Járkálni jobbra-balra, mint így. De Marikát azt megpróbálhatjuk. Vannak perkpontjaim? 2 is van. Van beszéd. Kézműves. Ez nagyon szép. Tudomány. Ez kell, embercsoda. Kovácsolásban, meg tolvajlásban jobban fejlődünk, az mindenképp jó.
Mi az N? Ja, meg kell ölnöm. Ezt elfelejtettem, bazd meg. Az N-t azt teljesen elfelejtettem. Oké. Útközben megejtettük a fiatalembert. Nem lootoltam ki. Na, ez viszont jó, mert ezt elvisszük, ami ez nagyon jó. Legjobb kaja ever. Ki kellett volna lootolni, de most már mindegy, nem megyek vissza. Üdvözöllek. Van esetleg itt... mosdótál? Nincs. Jó. Jó. Erre ugye? F5M. Hát tulajdonképpen mehetünk erre, igen. Ez valami nagy családi dráma lesz, megmondom őszintén. Úgyhogy ezzel mindenképp számolni kell. Ami komolyabb dolog lesz. Itt mi van? Itt, ez micsoda? Almás kert. Sör. Na, jó van. Hát az almáskert ez nagyon jó. Itt is nagy dráma történt, megmondom őszintén. Olyan úgy néz ki. Minket ez most nem érdekel. Ó, az kell nekünk, ezt elvisszük. Nem egy grosen, nem. Szervusz Gapikám, üdvözöllek. Itt van valami. Aja. Nincsen ja, de nem, mert kivettem azért. Nagyon király. Hova esett, bazd meg? Na, annyit erre.
Beesett a földbe. Hányszor csinálja ezt még miből a játék? Micsoda? Rossz fegyver, hogy micsoda? Ja, hogy ez? Ja, várjál. Jó, megvan. Egy kis türelmet kérek. Egy pillanat. Kávézunk egyet. Nagyjából 4 órával ezelőtt volt, úgyhogy én van egyféle kávé. Az élet új csodás, új gyönyörű, mint ez a szép világ. Ja, kávé. Éreztem én. Hogy valami még hiányzik. Jaj, gyerekek. Jaj, gyerekek.
Jó kis kávé. Nagyon jó. 2. Bogyesz. 1. Tejszín. Kicsit több kávé maradt most egyébként, mint gondoltam, hogy fog. Na, de amíg ez kihűl, kicsit hűlnie kell. Addig azért menjünk tovább. De akkor píkelünk, amikor ez normál emberi meleg. Aha. Mit mond A-val kapcsolatban? Azt mondja, hogy távolabbi irányba kell lennie, a favágok rést vágnak az erdőbe. Kurvanyád. Szóval. Aha. Hát igazából bárhol. Azon a területen. Apollónia. Igen, itt többször jártunk már, és lesz is itt valami küldetésünk még. És... nem? Na, momentán itt pont van egy tábor. Csak mondom. Egy sziklával. Aha. Érdekes. Mi van itt? Hát ez egy igazán értékes láda. Ezt így éven elvisszük. Köszönjük szépen. Egy jobb fajta kanalat szeretnék. 60-at, egyél még bőven. Hogy állunk? 10-et ad hozzá? Akkor egyél még. Ennyi mi? Jó. Pórihagyma. Igen. Ez a favágók tábora. Egyébként. Ott van egy kettéasított szikla. Érdekes sziklák ezek, nagyon. Hát itt nem. Aha.
Nem megyek le. Mit jelöltem én meg itt? A központot, ha? Egy ellenséges tábor lett volna, de üres volt. Aha. Várjál már! Ez az a hely... Persze, itt van, ahogy hívják a csávó, akitől meg kell szerezni izét, a fegyvercuccot. Itt van valahol. Az, hogy arra totálisan nem emlékszem, hogy hol volt a fegyvercsonk. De emlékszem rá, hol volt a fegyvercsonk, várjál. Azt is megtalálhatnánk. Unássál le? Igazából ebbe az irányba kéne menni, nem? És akkor itt van egy... Nem itt van? Nem. Lehet, hogy addig nem lehet megtalálni. Valami... Ja, tudom, egy sírba van betéve a csávó. Egy sírba van betéve. Ott följebb, sokkal följebb. Ott lesz a... Csávó, ez azért volt ismerős ez a hely, mert itt van a főküldetésünk. Még nem emlékszem rá, hogy lett volna itt egy sátor. Sátortábor. Nem, hát nem itt van akkor. Nem is erre. Lehet, hogy nem is jelenik meg az adott dolog. Lehet, hogy ez följebb van egyébként. Most már egyről csak az izét keresem az illetőt. De magát a sírt is meg tudjuk találni. Elméletileg. De némi időt tudnánk spórolni. Várjál. Hogy is volt az ott? Itt fönt. Ez itt van fönt valahol. Valami... Nem is tudom, hogy pontosan, hogy hol. Mégis maga a hely annyira sokat nem segít, hogy hol van. Ja.
Úgy értem maga ez a... Faszomat kell ide följönnöm. Áldjon már meg engem. Menjél már föl, könyörgöm. Nem erre volt? Itt föl. Totál más keresek. Mint amit ő akar. Simán lehet, hogy ez később jelenik meg egyébként. Én meg fogunk halni. Marika esetében nem tudom igazából mit keressünk. Teljesen mással. Koncentrálok. Lehet, hogy az a hely csak akkor nyílik meg, amikor azt megvan. Elképzelhető. Mert mintha itt lenne egyébként. Egyébként. Stop right there. Who are you? Tök véletlenül találtam meg. Soha büdösebben nem találtam volna meg, ha nem keresem ezt a helyet. You must be Marika. I? Did Odette send you? I was hoping he would not find me so quickly. Well, at least he sent you and not my prala. They wouldn't not even bother talking. Your brothers? Why would they not bother talking? They take after dead. At least Geza. He's hot-blooded. The Voivod's worried about you. He sent me to find you. Worried. Now he worry about me. You don't know anything, do you? What should I know? Yes, that sounds like Dad. So tell me what happened. I ran away. That happened. My father wanted revenge for the insult to his honor. So my prala went after poor Bohush. Who insulted his honor? The villagers. When me and Bohush start courting, Dad sent a messenger to village, saying there must be wedding or Bohush will pay.
The voivod himself wanted you to get married. That is what we do. When a chavo and a chai start something, the chavo, man, must marry the girl. So you ran away from the wedding? Well, Bohush would not be against it, but we were in the forest at the time. And his mother and village people laughed at the messenger, sent him back with insults and tortured. Voivod get mad and my prala too. They found poor A felét nem értem, amit mondta, de mindegy. Then left him in the forest. Lucky I found him and took care of him. You probably know the rest. Semmit nem tudok. Semmit nem tudok. What now? You can't hide here forever. Bohush doesn't look too good, either. He would surely have relief for at least a while if he got something to ease the pain. Can you please go and see my mother at the camp? She might be able to help. She knows herbs. I think I can help him myself. You? I've read a lot about cases like this. Never mind your books. Pedig van képességünk, bazd meg. All right. I'll go to the camp and ask your ma for advice. I need amulet from dead. It is Soha nem fogjuk megtalálni ezt élet még egyszer. Protects anyone who wears it around neck. If dead, give it to me. I will come back. With Bohush. Do you think he'll go for it? If he let your brothers do this to Bohush, why would he help him all of a sudden? He'd do it for me. If you get the amulet for me, I will reward you. Do not worry. I did not go from home with nothing. But Dad must hand it over willingly, or it will lose its protective power. Best if he bring it to me himself. Well, I can try, but no promises. It's all pretty tangled up now. I found this scarf in the camp. I think it's yours. Aye, that's my favorite. Bohush gave it to me. Thank you. You cannot leave me alone in this. Ja, ebből meg kellett volna fejtenem. Hát... Ja, látom, itt vannak ilyen nyomok, aha. Értem. Értem. Szerintem itt van, nem messze izé is. Hát akkor tévedek. És tényleg vissza kéne menjek, bazd meg. A Kamilla világfőzet kell neki, bazd meg. Azt tudok csinálni. Ilyen egyszerű. Ha nem, hát de. Jó, hát akkor már... Mindegy. Nem, várjál, az igaz, hogy ez úgy van, hogy... Szerintem túljöttünk. Nem biztos. Lehet, hogy még tovább kell menni. És itt van fönt a izé. Igen, tovább kell menni. Tuti. Szerintem tovább kell menni. Az a lényeg itt.
Nagyon örülnék, hogyha megtalálnánk azt a kardot. Ha úgyis itt vagyok, de nem tud. Igen, tovább kell menni ezen. Ezen a szerencsétlen helyen. Itt van a vízmosás fölfelé. Igen. Igen. És akkor itt kell valahogyan fölmennünk. Menj csak el. Jövünk erre. Aztán vagy itt le, vagy itt erre. Ez az idővünk. Itt van a bejárat. What's the matter, hermit? Are you sick? Can I help you somehow? I'm old. The Reaper is already sharpening his scythe for me. All you can do is pray for my soul, lad. Ave Maria, gratia plena, Dominus tecum, benedicta, Our Lady of Mercy, guard the soul of this old man. Amen. Itt van a kard, bazd meg még. Ez még az a fázis, amikor itt van a kardja, bazd meg. Picsába. Nem jó, akkor vissza kell jönnünk ide, bazd meg. Akkor még nem halt meg. Faszom. Hol lehet a kardja? Megtalálta előtte. Azért azt mondja, nincs itt egyébként. Take what you want and leave. Az a baj, hogy nincs itt. Ami kéne nekem, bazd meg. Kurvára nincs itt. Hát az nincs itt. Büdös picsába. Jó, akkor viszont módosítsunk a dolggal. Ha egyébként sincsen itt, akkor ne legyünk köcsögök. Nem igaz? Annyira ne legyünk szemétládák. Én nem törtem föl.
Az se, ugye? Jó. Anya, hogy ellopjuk ezt az íjász főzet készítését, mert ez jó. Jó. Picsába. De jöttünk vissza. Vagyis hát ha meghalt, akkor utána már nem kell, mert akkor tudjuk, hogy hol van. Vagy hát nagyjából tudjuk, merre van. Csak a pénisz tudja, hogy ez mikor lesz tényleg ott a sír. Érted? Azt kéne megpróbálni, hogy... Azt kéne megpróbálni, hogy kiállni a csávó mellett, és a lovagok ellen harcolni. Az egy kemény dolog lenne, mert ez 3 nagyon tökös gyerek, bazd meg. Nagyon nem vagyok benne biztos, hogy azt le tudjuk győzni őket. Egészségre önöknek. Nyolc óra megy az a játék, gyerekek, még 4 óra? Jó, egy kicsit lehet, hogy fogunk játszani mással is. Most jobban állunk ezzel a karakterre, mint bármikor. Ezen a szinten. De azért van még mit csinálni. Harcban hogy néz ki? A nehéz fegyverek, igen. Háború. De ez komoly. És az utolsó, ez micsoda? Semmi? Lehet, hogy a modok lennének, vagy valami kiegészítő akar az lenne ott. Ha már itt vagyok, egy kicsit PPK-vel. Én már egy reklám, olyan rég volt. A saját fajta. Hát, ha valaki kedvet kap egy kis támogatásra. Az nem lenne rossz. Jó, azt mondja. Ha befejezzük az egészet, megint, akkor azt kipróbáljuk, hogy visszamegyünk ide a várba majd. Majd fogságba fognak tartani minket. Egy próbát megér. Na jó, már akkor menjünk innen. Lényeg, hogy ezt megtaláltuk, ez nem olyan rossz. Egyébként. Uff, ne.
itt rá. Így gyakran szoktak lenni valamiféle szemétládák. Jó. Nincs a ló. Elfelejtettem, bocsánat. Ettől nem messze volt. Nem fogom megtalálni újra. Cigánytábor. Ilyes ezek, mint a kutya. Jó, most már ne elcsesztessük őket, hanem üljünk le. És... I could go for something to eat now. Mit mondott? Mit mondott? Karakter? Éhes kezd lenni, jó. Kenyér. Kóbász. Kóbász. Nagyon jó. És itt túl is ettem magam, nem baj. Üljünk le. Jó kis beszédképesség. Igen, és akkor ezt mi megtanuljuk. Nagyon jó. Igen. Szeretnék aludni. Nem tudom, engedi el, nő. Így valahogy. Tudományos előadás, amire például miről? Mit gondolsz, hogy miben lennék releváns tudományos előadó? Good day. Mennyi pénzünk van? Nagyon jó. Életvize. Fájdalomcsillapító főzet. Kamilla főzet megvan. Bénméreg. Ez mi? Gyorsúly. Jó. Tudunk kell adni valamit. Ez is kell, el tudjuk adni. Körömvirágot. Ez is tönkre fog menni. Kolbászt, ez is tönkre fog menni. X. Oké.
Itt van a kereskedő. Valahol. Mit tudnánk eladni? Átütő nyílvessző. Durva nyíl. Azt úgy, hogy van, eladjuk. Igen. Durva nyílvessző. Átütő nyílvesszőből van 40. Sima durva nyílvesszőből is adunk el. Átütő nyílből van. Akkor durva nyílt eladjuk. Azt eladjuk mind, jó. Átütő nyílből van 42. Jó, ez nyitott bizbasz. Ez nem kell. Már föl tudjuk venni ezt is. Nagyon jó, akkor ezt eladjuk. Ez nem kell. Ezt föl tudom venni az helyett. Ez jobb az helyett. Kettő közül egyiket fölvesszük. Hát mind a kettőt eladhatnám. Itt van, amit már megtanultam? Igen. Ezeket mind eladjuk. Várjál. Igen. Ez jöhet. Ez jobb. Ez még jobb. Szóval mindig nem tudom felrakni. Lehet, hogy nálatok kapni ez megfelelő cuccot. Nézzük csak. Nem. Akkor... az egyiket megtartom, ezt. Mert ez egy jó cucc. Egyébként. Ez az éjjel látás, ez totál nem kell. Mert... és az energia 25%-kal lassabban csökken. Sose fogom használni. Jó. X. Nagyon örülünk. Meg kell tanulnunk, amiket itt most megtanultunk, megvettünk. Jó. Azt mondtam, hogy sose fogok alkimiázni. Igen, csak rámegyek erre. Jó, akkor is lehetett tudni, hogy ezek fontos dolgok, csak akkor még leszartam. Most már nem szarom le. Jó. Akkor beszéljünk a öreg lánnyal. I found your daughter, Marika. She sent me to you. Thank God. And how is she, my girl? She's hiding out with her sweetheart, Bahush. She's alright, but he's in a bad way. Oh, my poor Marika. She's stubborn like her father, or she would come back to us. She asked me to get something from you that would help him. He's delirious with fever, and his wounds are starting to fester. If she sends a message home, it must be really bad for them. I will give you some.
You want marigold and Van nálunk körömvirágfőzet, bazd meg. Bocsánat. You also need to bring them comfrey. But I do not have any now. Here you are. Take it all to Marika. And give her my blessings. Tell her I miss her and I am sorry about the whole thing. And that I, Aranka. Várjál, akkor lehet, hogy ezért lett volna jó megcsinálni a izét. Megcsináltuk volna, mert akkor viszont ott volt egy olyan főzet, ugye, pont ami segít a csávónak. Fogságba ejtenek minket. Egyébként. Szóval, hogy lett volna értelme. Érted? Úgy csinálni. Jó, akkor elvisszük azt a főzetet. És elmentette, megnézzük, hogy mit szól. I talked to Marika. And where is she? Not so fast. I have a feeling you didn't tell me the whole story. Wurgar. Yes, it is true. It is true. I didn't know if I can trust you completely. What do you mean, if you can trust me? What about all that talk about a prophecy? I said I trust Aranka, and that you will save our camp. But I need Marika for that. I made very sure I did not lie to you even once. But you were leading me by the nose a bit. I'm voivod, not saint. So what really happened? Marika wants to leave. So I say she should get married, and they both stay and travel with us. But that boy of hers, he said no. My two Shave, my sons, Tibor and Geza, they decide to avenge family honor. Because they hear all insults, my messenger come back and tell about. So they go to Semin to punish them. Well, at the end, Marika's sweetheart gets stabbed. Leszúrták. Marika good. She's probably with him too. She wanted to save him. Tibor and Geza go to look for them. But on the way back, they meet some woodcutters. Oh. And Geza... He has Yagalorat like me. He quickly pull out his knife. But... it ends very badly. Geza get killed. And Tibor get captured. All I get is message that if any one of us go near Semin again, we will end up same way. I had 2 Shave and 1 Shai. And now, I have nothing. I'm voivod of camp. But except for Aranka, there is no more of my clan here. Just nomads from other places. Well, what now? Marika's not coming back alone. She loves Bohush, who's 1 foot in the grave. And she's afraid you'd do something to him here. And that's why she wants you to give her an amulet to protect them. Amulet? My amulet? She cannot be serious. I cannot just... My family is in ruins. Although... You already know everything. You can help me. Please. Rescue Tibor from the village. Do not let me lose another son. And we must give Geza a proper funeral. Volt egy sejtésem, nem lesz ilyen egyszerű. His soul can finally rest. Biztos voltam, hogy neki kell szabadítanunk. Or Tibor himself. Please, I will repay you. Help my family. De a srác az mindjárt meghal, bazd meg. Végül is ráérnem. Érted? Bocsánat, nem akartalak megjeszteni. What brings you here so early in the morning? I'd like to learn something. And what would you be interested in?
Lesz valamikor máskor szükségünk a fegyvertelen harcra? Nem emlékszem rá, hogy lenne. Rútfegyverek nem, vívás nem. Akkor nem kell. Akkor nem. Hova kell menjünk? Vissza oda? Nem. Hova? Ide? Ó, bazd meg. Menjünk el odáig. Tibor, várjál. Jó, akkor menjünk el odáig. Akkor tiborozzunk, bazd meg. Jó. Oké. És akkor innen. Egyenesen abba az irányba tulajdonképpen. Mentés. Jó, teljes fegyverzetben vagyunk, oké. Azért azt el kell mondjam, hogy ez a sisak sokkal jobb, mint a másik volt. Mi ez a... fehér rudas bizbasz? Hol vezet ez? Sehova? Azt hittem, van valami jelentősége. Hát a másik irányba kell menni. A jelentősége legyen. Igen, utólag belegondolva egyébként viszont az a filmecske az elég rossz volt az elején. Mert az ember figyel, akkor nagyon sok mindenre rájöhet. Belőle. Hát jól nem jöttem rá, de én nem is figyeltem annyira. Mert ugye ott volt benne, hogy száraz ördög biztos, hogy nem fog elárulni minket. Mert ugye hát ott volt, ugye. Akkor biztos volt benne, hogy a pap is lesz. Ez lovas. Ez a nyerges. Igen. Kit keresünk? Ja, azért, akkor lehet, hogy a kalodánál van. Már ha van kaloda.
Ez kicsoda. Végrehajtó. Azt gondoltam, hogy veled kell beszéljek. Azt gondoltam volna, hogy itt van a izé. I hear there's a captive nomad here from the camp by the pond. Aye, there is. He's locked up at the saddler's, and they'll be wanting a fat ransom for him. But I don't want to get involved in that. Farewell. Nyergesnél. Tudtam, hogy ott van. Kinél? Ja, nem. Mossuk le magunkat szépen. Kedves Tomi, nem válaszoltál a kérdésemre. Bízom benne, válaszolni fogsz a kérdésemre. Nyerges új falu. Na szóval. Pont itt mostam le magam, nem? Férfival beszéljünk az ügyben. Beszélni szeretnék veled, bazd meg. I'm looking for Tibor, a nomad who's being held against his will somewhere around here. Would you know anything about that? Oh, aye. A filthy tramp from that devil's camp by the pond. One of them that killed poor Bohush. We've got that wretch from that infernal camp tied up in the barn. Won't you let him go? Are you mad? Why the fuck would we do that? If it's coin you're after, me and you can make a deal too. Well now, we don't even have to go and see them filthy beggars. The coin came to us. The keys to his room are on a crate inside the barn. Inkább kinyitjuk így. Csá! Mit csinálsz itt egyébként? Üdvözöllek. Tudod, hogy mire várok, bazd meg? Tudod, hogy mire? Bocsánatot kérjél, azt. Na. Let's get out of here. Follow me. Nem kell futnod. Ha várjál már, bazd meg! Szabad vagy, anélkül, hogy ezt csinálnád, te passz. That was something. The last time I ran that fast was when I was a kid and a villager Kicsit talán for stealing apples from his rasszista játék, nem? Palikera, thank you, Amalo. Who are you anyway? Now we have finally got time for introductions. I'm Henry. The Voivod sent me to rescue you. So, you know I am Tibor then? I am in your debt, Amalo. I expect many things, but not getting rescued by a gajo. Gajo, bazd meg. Gajo. Édesanyukád. The Voivod wants to bury Geza. Did you talk to Eda about it? Not yet. She must come to stay with him, Vartinel. The two of us can at least get it ready.
We just need to bring Geza to his favorite spot. But you must tell me what happened to the poor fella. Alas, Geza. I will have that picture before my eyes as long as I shall live. He was a Delino sometimes, but I loved him still. We were walking through the woods when they jump us. Geza think they come to avenge Bohush. He stepped one of them and the rest of them beat him to death with whatever is at hand. I need to know where it happened, so I can bring him back. A bit to the east of the village. In the woods by the woodcutters. A küldetés mellékküldetésnek mellékküldetése, bazd meg. Tipikus. Yes, we went there together often. There is a sugar view of the woods and a cliff about babbling. Miért nekem kell eltemetni, bazd meg? Miért? Hát temesd el te! Always along the edge. There is a nice clearing there. I will go ahead and wait for you. Na most nem? Miért nekem kell ezzel szopnom? Cipegednem megint, meg ilyenek. I will wait there until you bring Geza's body. Én hozzam el? I know where Marika is. I talked to her. Hozd el te, bazd meg, ti voltak a hülyék. Geza messed him up badly. I am sorry to hear that. The important thing is that nothing happened to Marika. That girl is more capable than many Mursha. Farewell, my friend. Hát bazd meg. Ez mi? Most akkor a G az az, hogy... Ez micsoda? A kis üszögöt. Oh my god. Azt is csinálni kell? Azt nem néztem meg, mit csinál a K. Ó, bazd meg. Üszög. A városban vagyunk, lehet a patikusnál van. Nem tudom, hogy néz ki. Hát... He's gone. I've come for Geza, the son of the nomads voivod. Or rather, for his body. The devil himself made him cross our path. Pulled his knife on us right away. The bastard! He wanted to stab us all. So he got an axe to the head. The foreman said we should tie the body to a tree. So's them other vagabonds see they can't mess with us. All right. I think I'll have a word with your foreman. Well. Nem feltétlenül akarok beszélni a művezetővel. Lads, help!
as heavy as a sack of rocks. Hova kell vigyem? You wanna fight? M. Abba az irányba. Velem lehet beszélni, bazd meg. Értem én, hogy köcsög volt, de azért ez talán egy kicsit túlzás, nem gondoljátok? This isn't how you imagine things would end for you, is it? Mennyire kell messze vinni ezt a szerencsétlenát? Nagyon jó. Tomika, itt vagy? Vagy bárki. Haló? We'll be there soon. Don't worry. You'll be at peace now. Nincs ásom, bazd meg. Bizony, mert ő hozott ásót. Nem az lesz a következő, hogy jaj, nem tudom elásni, mert nincs ásó, bazd meg. Az úgy tűnik inkább, hogy fönt van, mint sem lent. Kicsit így bent vagyunk a földben, nem? Igen. Szarvas. De megijedtem, azt hittem valami bandita. Ősz pontosabban. Ő a szarvas itt. Csá! Menj innen. Menj innen, szarvas. Hál' Istennek legalább... Poor gazer almost broke my back. Thank you for your help, Henry. I hope the woodcutters did not cause too much trouble. Well, I managed. I am glad to hear. Anyway, my family is not here yet. Ed, I must come to Vartinel. Should I go to the camp to get her and the voivod? No, I will go and get them myself. You have done more than Hála jó égnek! And I have to bring something from camp. We must bury him with his favorite possession. That is the only way he will remain in the next world and not want to return. You stay here with him and wait until I come back with the others. I, Henry, thank you for saving Tibor.
And that we can bury poor Geza properly. Gejzát, nem Gézát, Gejzát. You who will finally unite our familia. Now come with us to escort Geza on his last journey. Jaj. Devla amaro, so sal pro opiren, pošvestin pestironau, autiro tagaripen, mejelauka sartukames, pro pripen aukate prepu. Omaro amaro de amen adagives, od mugamenge amare bini, sarte amen od mukazolenge, so amenge musarte. Umalidia amen, androbini, tirohin od hagaripen, tozor, toaš dupinen, andresa berškaj avena. Amen. Amen. Outliving your chave is a terrible thing. It is even worse when you cannot bury them. Thank you, Henry. We will never forget this. If someone touches you, I whip them like a cur. Thank you, Voivod. I'm glad we could give your son a decent burial. From now on, I consider you my gajo pral. Brother, if you ever need anything, come to me. I will share all I know with you, and if you ever need a place to stay at our camp, I am sure Geza would not mind you sleeping in his place. And I will keep my word and tell you how things are with the amulet. But let us now give Geza some peace. Come to Köszönöm szépen. Ó, nem akartam visszatérni. Henry, the thing is, I cannot give you the amulet. Not even now? After I did everything you asked from me? Ashta, hold on. It is Chuhajuno, and its power protects me. And Marika knows well that I'm trapped without it. What do you mean, trapped? What kind of game is this? This is no game, Gasha. Marika stole the letter from me. What letter? Milyen leveled, bazd meg? Emperor Sigismund himself. Before you start cursing the ginger folks, you should know he was good Hungarian king before he came to fuck with Bohemia. Back then, he defended Hungary from the Turks, and I fought with him. We had a whole company of Roma warriors, armed to teeth. I lit them. For our help, Sigismund gave us letter of safe conduct that give us freedom to travel and protection from the law. So you're not subject to any Nord? Just so. They give us freedom to travel the world and judge our own people by our own laws. With the letter, we are free people. Without, we are like beasts to be hunted. They can put us in pillory, drive us out of town. Anyone can do what they like to us. I can see where this is going. That piece of parchment make us people. Without it, we are nothing. The rest of the camp doesn't know yet, and they must not find out. But what's that got to do with Marika? It seems, when she ran off, she take letter with her as a guarantee, or to blackmail me when she needs something. But by taking letter, she put us all in danger, me and all camp. And if I give up amulet too, it is my end. Bring me back letter from Marika. When I have it, and amulet here in my hands, I will forgive her. Nem hiszek neki.
Biztos voltam benne, hogy itt van a izé. Jó, azt elvisszük. Azt is. Azt is. Azt is. Mit mondott? Milyen főzet kell neki? Nem, akkor nála lesz. A csávónál lesz. Ami kell nekünk. Igen. Az a baj, nála lesz. Tutira. Nem ez az ágyam. Itt? Itt van az alvásmentés, jó. Ez áfelejtés ne, azt nem akarom. Jó, mégis elég sokat megtanultunk a szükséges dolgokból. Nagyon más nem loptunk el, ha jól emlékszem. Úgyhogy azzal nem hiszem, hogy nagyon nagy probléma lenne. Pénzt. Ezt. Vettük el tőle. Azt mondta, hogy szeretné, hogyha vinnénk hoznánk neki. Mi az anyámat? Szóval mi mindig ezzel szarakodunk, az meg. Üröm kell neki. Üszög. Az, hogy ellopnám, az nem lenne jó. Nem, hogy néz ki az üszög, az meg. Hogy állunk? 21 óra van, akkor aludnunk kell mindenképp. Azon el lehet gondolkozni, mert megpróbáljuk ellopni tőle. Miközben elmegy aludni. Innen loptam el? Ez az övé, igen. Megpróbálhatjuk. Tudnék lopni tőlem? Igen. Mindjárt megér egy próbát. Nagyon örülnék neki, hogy nem kéne még kétszer megtalálom azt a hülye helyet, bazd meg. Szóval üszög is kéne. I'm sorry. Jó, 1 órát várjunk, hát te megy aludni. Próbált megér. Nem igaz? Nem vette észre.
Nem vette észre. Asszony is. Emeletileg hangtalan a... Hát a... kutatásunk nem az sajnos. Elég... hogy fogalmazzak? Forgalmas itt. Jönnek, mennek. Mennek aludni nagy részt. Ő is alszik egyet. Ő is lefekszik. Azok is lefekszenek. Itt jön valaki. Ő is megy aludni. Mentés. R. C. Lopás. Jó. Most azonnal el kell adnunk a helyet. Megvan, ugye? Ez az. Azonnal el kell adnunk a helyet. Ez nem is kérdés. Nem tudom, merre kell menni. Sose fogok neki találni. Nem érdekel, hogy éjszaka van, azonnal mennünk kell. Igen? Szerusz katona. Mentés. Váltanunk kell ruházatot. És akkor fölmegyünk. Apollónián itt van egy gyors utazási pont. De le kell mennünk. Jó? Na. Ha szerencsénk van, akkor még azelőtt vissza tudjuk vinni, hogy visszavenné. Nagyon nagynám egyébként. Ebbe az irányba kell mennünk, nem érünk rá. Most éjszaka kell mennünk. Jó felé megyek. Kicsit kerültünk, nem baj. Erre? Tulajdonképpen erre. Hát igen. Dü-dü-dü. Dü-dü-dü.
Akkor a fene éjszaka menni, de hát muszáj. Ha muszáj, akkor muszáj. Itt van a temető. Azon gondolkozunk, tudunk itt előre dolgozni bármit. Az vagy nem. Nem tudunk. A főküldetés szempontjából. Jó felé megyek? Igen. De nem itt kellett volna már lennie a... Itt van, megvan a gyors utazási pont. Mi az a hely? Bárányos, ide már jönnünk kell. Ha? Nem? Együnk még egyet. Az ürömet nem fogom elvinni neki, ez a baj. Föl kell mennünk. Itt. És ezt az úton még egyszer le kell járnunk, bazd meg. Én nagyon pici, ilyen kis, nem tudom, karóval jelezhetné, hogy hova raktam le ezt a pontot. Egyébként. Nem erre. De. Erre. Bár egyébként hozzáteszem, de nem, megpróbálnánk a Molnárt is egyébként, csak a Molnárnak valószínűleg lopni kell valamit. Mert ugye a Kovácsot ismerjük, milyen küldetése van. A Molnárt nem tudjuk. Csak akkor a fene másik fajta küldetés csinál, amit nem ismerünk. Ilyen szempontból ez egy így is eléggé cirádás volt. Legalább tudom, hova kell menni. A Molnár mindenképp jó lenne, mert akkor el tudnánk adni az illegális cuccokat. Ez 99%. Net ez van. Jó. Azért, hogyha lerakjuk oda ezt a csot, mert hát menjünk rajta, akkor megbolondul a kis jelölő, és akkor úgy tudjuk, hogy jó helyen vagyunk. Nem kell a lámpa. Nektek kell? Nektek kell. Jó. Hát még nektek sem fontos, nem baj. Ez az.
Itt kell fölmennünk. Láttad, megőrült a kis cserélő, tehát jófelé jövök. Talán itt. Ugye, itt van egy létre föl. Csak most tűnt föl. Nézd már! Mindent vigyél el. Aha. Oh my god! Ezt fel kellett volna fedeznünk itt. Nagyon érdekes ez a helyit, kérem szépen. Erőteljesen olyan, mint hogyha innen lehetne tovább ismerni. Nem csak el. Ez inkább innen. Odavaló irányú cucc. Igen. Jó, semmi baj. De ez inkább arra szolgál, hogy így is fel lehet fedezni. Vagy így lehet felfedezni inkább. És akkor itt meg le lehet menni. Igazából ez ennyi. Jó. Erre? Mehetünk erre. Nem erre van. Erre bemehetünk. Itt van. Mentés. Got the Voivod's amulet. Here it is. Oh, did he really give it to you? Well, there wasn't much chance of getting it without trouble. I stole it. Oh no! He should have handed it over willingly. That is what his power is about. Now it is worthless. And when the Voivod finds out, oh God! But the deed is done. All we can do now is hope that maybe we get lucky. Baktalo tiradrom. Hát csezd meg! Szívesen kellett volna odaadnia. Na jó van, akkor elmentek ti a picsába. Betöltés.
Istajal? Jahet. Szórakozzál a jó édes anyáddal, bazd meg. Azzal. Engem elfogyott a türelmem, bazd meg. Egyik ezt akarja, másik azt akarja. Kész. Ennyi volt. Meg van beszélve. Megoldottam a problémátokat. De a pénzedet. És kész. Ennyi. Életbe, hát engem itt szórakoznak itt velem, bazd meg, mint hogy egy fasz lennék. Ja, ez így nem jó, mert mindig ezt csinálják, bazd meg. Soha nem jó semmi, amit csinál az ember. Szétgürcöljük magunkat azért, hogy egy kicsit is valami történjék erre, ne tudja meg a vajda. Nem érdekel. Nem érdekel, bazd meg. Ez is egy történés, ez is egy lehetőség. Végül is megoldottuk a problémájukat, nem igaz? De. Egységet hoztam a családba? Igen. Mindenkit megölünk. Gecibe. Nyugalom. De ez így marad. És egyébként hozzátenném, és ennek kurvára nem volt ott a levél. Csak mondom. Ha nem néztünk jól körbe? Várjál, most itt teljesen eltévedtem. Hol van itt a izé? A levelet, bazd meg. Tudod, mi lett a következő? Mi lett volna a következő? Jaj, hát elment a izébe, meg a... Szerezzem vissza, mert hogy a nem tudom micsoda, meg a péniszemet, azt. Persze. Gyere ide! És akkor nem foglalkozunk ezzel a küldetéssel. Úgy döntöttem.
Ennyi. Jó, le van zárva a küldetés, viszontlátásra. Nagyon jó. Nálunk van a amulett. Mit ér ez az amulett? Sokat ér? Van egy karizmája mondjuk, azt meg kell adni. Csak egy lopott, ugye. Ez többet ér, mint az amáncazat. Bizony. Jaj, ez a izé helyet tudjuk berakni? Ez helyett? Na hát. Jó. Na menjünk vissza izére, erre. És mehetünk. Hova kell menjek? Mindegy hova, csak el innen. Majdnem. Gyerekek, ez a küldetés, ez teljesen kikészített, bazd meg. Nagyon örülök neki, hogy végül gyorsan lezártok ezt. Megmondom őszintén. Jó. Na. Tulajdonképpen meg kéne gondolkodni, mit is csináljuk pontosan. Oda menjünk. It's done. He wanted revenge, and now he's got it. Thank you, Henry. It was a bad deed, but in a good cause. God forgive us. Here, I was saving this coin up for Pavlena. But now... And you deserve it for all you done. Thank you. If you ever need anything, just say the word. It was good to see you, my friend. Na. Szülés és szülészet, megtanultam, azt mondja. Ez nagyon jó. Igen, ha kicsit sietünk, akkor tulajdonképpen ebben a live-ban még el tudnánk menni a esküvőig bőven. Ugye, ott az a lényeg, hogy akkor kell a kard, ugye? De a kardot csak úgy tudjuk megszerezni, hogyha
Hát ez nagyon nagy kérdés ott azok a szemétládák, azok mennyire lesznek erősek. Greetings to you. Főznünk kéne. Alkimiáskodnunk kéne. Hol vagy? Ja, itt vagy. Yakesh is dead. You no longer have anything to fear. Good. I hope he died in agony. I should have done it myself. Just like I killed that bastard otter. They deserved it for what they did to Roman. Every last one of them. It's done. It's done now. Thank you, Henry. Now Roman can rest in peace. I want you to take this. You can sell it somewhere. What is it? A pendant that Roman gave me. I can't keep it anymore. After all that's happened, I want to forget everything. Thanks, Pavlena. I hope all your troubles are over. So do I. Take care then. Azon gondolkoztam, hogy most mi a jobb, hogyha megtartja, vagy ha nem tartja meg. És úgy voltam vele, hogy jobb, hogyha megtartja. Nem tartja meg. Nem sokat ér. Együnk. Váltsunk erre. Nézzük meg, hogy mit tudunk csinálni, és mi az, amire igazán nagy szükségünk lehet az elkövetkezendő küldetések során. Azt mondja, az életvize nem egy rossz cucc. Pitypan kökörömvirág, aha. Azt kéne csinálni. Igen, az kéne. Mert az segít abban, hogy kevesebbet sérüljünk. Most azon gondolkozom, hogy lehet, hogy arra igazából nagy szükségünk most nem lesz. Bár de, mert ha meg akarom ütközni egy csávókkal, akkor viszont kurvára nagy szükségünk lesz rá. Fájdalomcsillapító főzet szintén ilyen. És a bákféle főzet is. Jó. Jó, kezdjük egy életvizével. Pitypan kell és körömvirág. Körömvirágunk van. Pitypan kell. Nem tudom, hogy itt öregasszonynak vannak-e dolgai. Lehet, hogy nem itt kéne, hanem a városban. Na várjál. Rókafőzet, szappan, igen, parfüm. Azt is elvisszük. Jó. Hát,
Ez komoly. Komoly loot volt, bazd meg. Igen. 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 Nagyon jó. Menjünk be a városban. Várjál. Ez orfű, körömvirág, orbáncfű. Orbáncfű, nem tudom, kell. Elvisszük. Kamilla. Volt itt kamillád, akkor miért kellett elmenjem a picsába, vagy miért? Körömvirág. A kék az össze tudom szedni, nem? Itt. Fekete náttő. Fekete náttő. Hát akkor nem fogunk eljutni a izéig. Fekete náttő. Most főznünk kell. De rohadtul. Ott van valami kék. Az nem az. Jó, akkor most menjünk a városba. A városban ott van a patikus. Lefelé. Pitypank kell. Az itt van. Pitypank. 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 Oké. Bejöttünk ide. Mennyit tudok ide rakni? Ja, hogy meg is kapjuk ilyenkor? Ja, ilyenkor meg is kapjuk egyből. Na várjál, először is gyártás. Életvizét tudunk csinálni. Backfőzetét tudunk csinálni. Pitypankerül ez a orbáncfű. És mit akartam még nagyon csinálni? Kamill az jó, nagyon jó, hogy van. Én akar, fájdalomcsillapítót akartam. Pitypank kell, pipacs. Várjám, itt akkor még szállítsuk le ezt. Jó, van valamennyi veszteség. Kéne még a piros pipacs. Hát látunk. Vagy ide van, szállítottam. Hát ez is jó. Igazából nem egy nagy összeg. Ha van. Csalán ment a nadagolya. Nincsen. Értem. Mondjuk a pitypangot nekem kell gyűjtenem. Jó.
Hát azt tulajdonképpen hol nincsen. Az. Az, nem tudom, de ez az. Pipacs. Mennyi? 2? Szóval, pipacs. Elég feltűnő virág. Távolról fel kell ismerjem. Gyakran az ilyen kaszálók mellett található. Jó. Pipacs. Nagyon jó. Gyönyörű. Mehetünk vissza. Csalán. Ha már így alakult, akkor azt is viszünk. Mehetünk vissza. Perk is elérhető, akkor az nem rossz. 2 darab pontunk is elérhető. Túlélés. Nem, akkor ez lesz a jó. Oké, tolvajlás. Szerszámmester. Nem mondod. Mind a kettő jó. Legyen ez. Oké. Ide jövök? Nem. Szomszédba. Oda. Oda. Igaz, hogy most használjuk el, de nem baj, ez is szerintem ad hozzá az XP-hez, tudod? Szóval, jó lenne, hogy ilyenkor nem fordulna el azonnal ettől. Na szóval. Emésztésre jutó nem. Íjász főzeten nem. Béni méreg az nem rossz. Róka. Megmentő pálinka. Körömvirágfőzet. Holdfény. Nem. Nightwalk, nem. Baba készítő főzet.
Ez is lehet egyébként, ilyet is csinálhatunk. Csak nincsen hozzá fehér növényünk. Mi az? Mi kell neki hozzá? Pázsitfű. Sincsen, meg Valencia sincs. Oké. Okay. Ezt lehetne csinálni. Igen. Igen. Bakfőzet. Nem ezzel foglalkozunk, először életvizézünk, oké? Okay? Szóval. Készítsd elő. Várjál, nyugalom. Menjünk vissza. Na szóval, azt mondja, hogy egy darab kell a... Nem. Először bele kell tenni a két... Adjunk hozzá pityókát az ügyhöz. Pityókát? Ez a pityóka. Burgonyát, bazd meg. Vízbe 2 marék körömvirágra. Pityóka, pitypang, jó. Akkor pitypangból kell 2, beletesz vízbe, egy forduló. Jó. Oké. Okay. Szóval víz kell nekünk egyszer. Pitypangból 2 kell. 1. 2. Forraljuk 1 körig. Igen. Fölrak. Oké. Okay. Ezután ledeljük a körömvirágot. Ledeljük a körömvirágot és beletesszük. Jó, körömvirágot mindig ide kell darálni. Jó. Beleteszed. És forraljuk 2 körig. Forraljuk 2 körig. Egy. Nem szabad hagyni, hogy végigmenjen. Kettő. Desztilláljuk. Kell a fiola. És akkor desztilláljuk. Ha trollnak érzem magam, akkor mi van? Jó, hát te mindig az voltál, te kivétel vagy. Moderátorokra nem vonatkozik. Erős életvize, ez az! 3. Nagyon szép. Nagyon szép, gyönyörű. Ez nagyon jól sikerült. Na. Azt mondja, bakfőzet. Orbánc-fű. Nem, mi volt a másik, amit akartam még csinálni? Ez lehet, hogy egyszerűbb. Kamilla főzet, fájdalomcsillapító főzet. Nem egyszerűbb. Az sem biztos, hogy van hozzá mindenünk. Mi kell hozzá? Körömvire, de. Micsoda?
komp fűre, az nem tudom micsoda. Van olyanunk egyáltalán? Ez szinte biztos, hogy van. Igen. Ürömre. El tudjuk készíteni? Van minden. Jó. Még egyszer. Azt mondja, hogy a fölfelé háromszög kell nekünk. És melyik? A szesz vagy a izé? Az olaj. Hát a szesznél van egy vonal is. Így van, olaj kell. Olaj. Ott van olajra. Őröljük meg, Orbán szület őröljük meg. Oké, szóval akkor először is Orbánsz fű. Orbán fű. Orbánsz fű. Megöröljük. Beletesz. Mi a tervezett befejezés? Mire gondolsz? Minek a tervezett befejezése? Azt mondja... Komfüvet. Mi ez a komfű? Azt mondja, komfű. Kommunista fű? Fekete nadály? Vagy pitypang? A végén kell a pitypang. Oké. Okay. Hát jelenleg majdnem 10 órája tart a live, és 12 órás. Úgyhogy még legalább 2 órát tartania kell. A 11-kor kezdtünk el 11-ig. Na jó, X. Jó. Egy fordulóig. Föl. Tökéletes. És akkor... És fújtatóval forraljuk. Ja, értem. Nem mindegy, hogy fújtatóval forraljuk, vagy anélkül. Azt hittem, a fújtató csak azért kell, hogy hamarabb forrjon föl. Akkor most lehet, hogy egy kurta, mint az elején. Na mindegy. Pitypanga, csak belerakjuk. X. Ezt nagyon elkurtuk egyébként. Na nem baj. Végül öntsük ki. Jó. Na nem baj. Újra kezdjük. Ez annyira nem jött össze jól, ez gyenge lesz legjobb esetben. Mondom el. Hát ezzel nagyon sok probléma volt, kedves jó uram, úgyhogy igazából ez a legkevesebb. 7600 pénzem van, gyerekek.
7600. Azt a rohadt élet. Miért kérdezhet, kedves Áron? Megölcsölt a lábam. Akkor terhelni kell. Hű, bazd meg. Ja, mert ő nem tudta, csak azért, értem. Azt hittem, van valami konkrét gondolat. Igen, nincs leírás. Hát de van sok minden. Van lehet támogatni, feliratkozni, meg ilyenek. Azért van. Hagyjuk el az asztalt. Mert jó, de attól még ott van. És ez lehetőleg a legkevésbé szólt volna neked, csak úgy poénból jegyeztem meg. Ha valaki támogatja ezt a hülye csatornát, azt te vagy. Igen. 25%-kal. Nem rossz az, nem rossz az. Gyártás potjanak, és akkor nézzük, hogy fájdalomcsillapítót tudunk csinálni. Igen. Naszájtő. Jó. Oké. Akkor menjen. Meg a szubok. Köszönöm szépen. Nélkületek nem jött volna össze. Róka, megmentő. Megmentő, ez mi kell egyáltalán? Ha. Körömvirág. Holdfény. Igen. Aha. Nightwalk. Babakészítő. Ilyet nem tudok csinálni szerintem. Azt babakészítőt még csinálnom kéne. Elég hülye a neve, tudom. Fájdalomcsillapító főzet. Na, ez kell. Szeszbe kell tenni. 3 marék pipacs. Basz meg Áron. Hát köszönöm szépen. Hát ezt nem hiszem el. Hát egy újabb csodálatos ember. Nagyon szépen köszönöm, kedves Áron. Ó, Istenem. Hát ezt nem hiszem el. Hát egy újabb csodálatos ember. Na, még az anyacsatornának is adtál. Köszönöm szépen.
Ezt nem hiszem el. Well. Hát egy újabb csodálatos ember. Ezt nem hiszem el. Na, hát azt mondja, a daráljuk le csodálatos pipocsot. 3 kell ember. belőle, oké? Ezt nem hiszem el. Hát egy újabb csodálatos ember. Nagyon jó. Szesz. Azaz. Kell pipacsból 3. Egy. Kettő. 3. Örlés. Fújtatóval 1 körig. Azaz, nem tudom a 2-t egyszerre. Jó. I really need to eat something. Igen. Ezután... Bassza meg, elkúrtam. Elkúrtam. Ezt elkúrtuk. Akkor öntsük ki. De ez nem jó így. Ez szomorú. Semmi baj. Szesz. Igen. Készítsd elő, bizony, mert bele van mindenből. Pipacs. 1. Pipacs. 2. Pipacs. 3. Ledarál. Beleönt. Ezután jön a körömvirág, de ezt is be kell darálni? Nem. Körömvirág. Beletesz. Levisz. Fordítsd már meg, bazd meg. I'm feeling a bit peckish. Föl, ez így elég lesz. Most, hogy ez megvolt, beletesszük a izét, az ürömöt, 1 darab ürömöt. Anna szájtő lesz szerintem. Nagyon jó, és akkor még 2 körig fújtatom. Két fordulóig forraljuk, de nem izével. Csak egyszerűen forraljuk. X. Nagyon jó.
Egy. Kettő. És akkor desztilláljuk. Nagyon jó. Na? Gyenge. Nem baj. Semminél több. Örülünk neki, hogy ez sikerült egyáltalán. Oké, ilyes vagyok. Tönkre fog menni a vértem valamiért. Csavargó csizma akar tönkre menni. Van Schuster készletünk. X. Jó. Ez megvan. Ennünk kéne. Van a kajánk. Kis méz. Alma. És el kell mennünk pihenni. Hogy állunk idővel? Jól. Jó felé indultam el. Majdnem. Igen. Ha ma már nem hiszem, hogy meg lesz. Hát még van 2 óra. Nem mire, hogy befejezzük itt a izéküldetést, ezt a C-küldetést, ezt a izét addigra. Hát ez sok idő lesz. Düttüttű. Tanulhatunk egy kicsit még, ami belefér. Szerintem legalábbis. Nézzük, milyen olvasni valóink vannak. Gyerek az életben az még mindig nem érdekel. Szakképzett, az jó, most már legyen ez. Oké, ez menjen. Lassan a élet a nyerekben is, de az inkább akkor, amikor már megmentett minket a őlortsága. Az bőven ráér. F5, alvás. Hát ilyen 6-ig. Mert még föl kell mennünk. Izéhez. Igen, persze kezdek megint ilyes lenni. Oké. Itt van egy paci. Nem merem használni, bazd meg, mert végén még útközben elfognak. És kiherélnek, bazd meg. Hail, good man. Árpád! Come on, don't be shy. I won't bite. Na. That's a relief. What were you going to offer me? Curiosity killed the cat. No shame in that. Ja, Isten, nem ismerlek, tudom ki vagy.
You have a peculiar name. If I were ordinary, well, that's just another way of saying boring. And boring's not for me. So I wander the roads collecting my riddles, and if I meet anyone I find interesting, I'll happily work a riddle on them. A riddle? Very well. Let's hear it. Now, listen carefully. What belongs to you alone? Leave. It's used more often by others. Farkam. Any idea? My name. That's right. You have a learned head on those shoulders. The robes of a priest would suit you better than a sword. They really wouldn't, I assure you. More's the pity. But down to business. I have a proposition for you. You deserve a reward for solving my riddle. Except, you've caught me flat broke. I can give you some of what little I have. Or teach you some of what I know. What'll it be? I'm always up for learning something new. What can you teach me? I spend my days on the roads and my nights in the tavern. What interests you more? Tell me about your experience on the road. You can't beat a sturdy pair of shoes and a good supply of wine or ale with you. And keep an eye on the clouds. They can tell you if a big storm is brewing, and whether you'll have time to find some shelter. I'll bear that in mind. And you'll stay dry. Farewell! Merre kell mennünk? B felé. Ez kurva jó volt. Múltkor is megöltük. Volt a 152 tükről sem, bazd meg. Hülye vagy. Halálra keresünk magunkat ebből a dologból. Már 7200-unk van. Jó, amikor a nénitől loptunk el 2000-et. A Vajdától loptunk el nem tudom mennyit, de ott is ami 2000-et loptunk el. Szóval azért na. Kutya. Csá. Bérelt segítő. Dü-tü-tü. Gyógynövény, kert. Ó! Nem mondod. Ma ezt is tudjuk. Jó. Na szóval. De mi ez a C? Nem, a C az az, hogy igen. Ez mi ez a hely? Mi? Lehet, hogy nálad lehet kapni ilyen... Mossuk meg magunkat. Kovácsoljunk egy kicsit, ha már itt vagyok. Tudunk kovácsolni valamit? Fejszék közül valamit? Hát ezeket mind ismerjük. Szakállas fejszénk is van már. Az van nálunk. Tudunk-e tőle vásárolni még valami tudást? Most tekintsük el attól, hogy múltkor elloptunk tőle mindent. Nem.
for nothing. Na. You said you have some more interesting work for me. What would that be? No, érdekesebb munka. Idiot hands of mine, Venser and Franzi. They drove off with a cart full of goods towards Semin, and they never came back. Do you want me to find them? Just so. But more importantly, I want to know where my cart is, and especially the cargo. Go to Semin and find out what the bloody hell happened. Have you any idea which way they might have gone? I could have a look along the way. Maybe their cart broke down or something. There's only one road to Semin that can take a cart. It leads from Takov to Troskovitz, and then to the south. But I've got a bad feeling they got up to no good in Semin. Valami rémlik. A szenet kell majd követnünk. Lehullott szenet. Lehet, hogy a csávóval kell beszélnünk. Ja, tudom már. Mi lesz itt a feladat? Megismerkedünk valakivel. Nem fogunk elérni a izéig. Igazán. There were some hunting swords, bastard swords, crossbow bolts. I also fixed the trigger on young Semin's crossbow, and some kitchen stuff. Sacks of charcoal, all sorts of things. There's a good month's work in that cartload. All right, I'll get right on it then. Go ahead. And if you find that pair of fools drunk, kick their asses for me. Gladly. I'll kick some sobriety into them. Megismerkedünk a két öreg fasszal. Jó van. What do you have for sale? Tudunk-e itt eladni bármint? Durva nyilvessző. Durva nyilvesszőből sokat eladunk. 50-et legalább. 54-et. Áttörő nyíl. Legalább. Annyit eladunk. Ezeket is adjuk. Ez is kehely. X. Jó, és akkor itt van elméletileg a zajtó. És akkor bepakoljuk ide, ami nem kell. Bepakoljuk ezt a durva nyilvesszőt. Van 37 egyébként. Ez egyáltalán nem kell. Bőrkeszűt eladhatnánk. Jó. Szakadt ruhadarab. Mi? Ó! Ez egy küldetés tárgy. Aha. Ez mut kell, bazd meg. Hihetetlen, hogy van olyan küldetés, amit csak muttal lehet megcsinálni. Ez tetszik, kimondottan tetszik. Ja, de lehet, hogy az a izész kellett volna. Simán lehet.
El kell mennünk. Haha, nem szereztük meg itt a gyorsítási pontot, bazd meg. Miközben ott folytam. Vagy csak szemét velem a játék. Ó, bazd meg. Akkor menjünk ide. Simán lehet, hogy csak szemét velem a játék. Jó. Arra. Greetings. Do you find whistling like that fun? Du. Du. Két öreg barommal kell majd mennünk. Gyalog megyünk utánuk. Kurva életben. Nem adnak lovat. Azért azt nem adnak. Mik vagytok ti? Bandita. Hát letöltően kellett volna menteni. Most elmentem. Jó van. Semmi baj. Köszönöm. Szállított sügér jöhet, az kaja. Azt is kérem. Nagyon jó. Ez is jöhet, az is jöhet. Elpakolatjuk a fegyvert. Nagyon jó. Köszönjük szépen. Szóval mehetünk tovább. Milyen jó, hogy van gyenge körömvirágfőzető. Nem igaz? Mert valaki csinált. És így most nem kell. Ugyebár. Velük lehet beszélni egyébként? Ők is tudnak kereskedni, vagy ők meg akarnak ölni mindenféleképpen? Nem tudunk beszélni? Egyáltalán.
És mi van a szekereken? What did I do to you? Zárfeltörés nagyon nehéz. Az van. Mondom, valószínűleg meghalunk, nem baj. Lófasz nincs rajta. Lófasz nincs rajta! Töltsük vissza gyorsan. Gyorsan töltsük vissza. Oké, nem éri meg. Dü-dü-dü. És egyébként is ebben a felszélésbe kell menni. És abban nyírtam ki őket? Hülye vagy? Ez egész jó. Nem is a harci felszerelésben. Dü-dü-dü. Oda megyünk, azt hiszem, abba a erődbe. Ugye ott lesz meg később az esküvő, csak ha bárki kérdezné. És ennek az úrnak a fia veszi el. Ennek a lánya veszi el? Ennek a fia veszi el. Ki a lánynak az apja? Nem tudom. De tulajdonképpen azért van az esküvő, hogy kicsalják az urat. Szerintem. Aki neked most spoiler lenne, sajnálom. Jaj. Főzhetnénk egy kávét. Elérünk oda, és akkor főzök egy kávét, jó? Dü-tü-tü. A fenéket most főzök, mert az idő mire elkészül. Jaj, gyerekek! Az élet oly gyönyörű, oly csodás, mint egy kis virág, melyet úgy szeretünk. Mert hát miért ne szeretnénk, ami a miénk. Dü-dü-dü-dü-dü. Miért ne szeretnénk a miénk a világban? Holnap, ugye vasárnap, délelőtt tuti nincs live, 99%. Délután ki tudja. Valószínűleg lesz. Ilyen 72,5% valószínűsége van ennek. Hétfőn azért nagyon nagy kérdés.
Jelenlegi álláspontom szerint nem lesz live. Múlt héten ugye volt. E héten lehet, hogy nem lesz. Én nem raktam föl, mert a hülye lapot nem kapcsoltam be időben. Na. Akkor menjünk oda. Sportunk volna egy túrát, hogyha idáig eljövünk, bazd meg. I'm looking for the Takoff blacksmith's cart. Have you seen it? Loads of carts come past here. There's going to be a wedding and they need supplies. Try asking Captain Gnarly. He keeps an eye on supplies. He'll probably be in the courtyard. Thanks. And watch yourself when you go into the courtyard. What? We've got some wedding guests from Moravia. They're in pretty high spirits. It's still a while to the wedding, but them gents is already getting into the swing of things. Ja, értem. So I says to him, "No, father, I haven't been fornicating. I've just been loving my..." Az összes magyarnak ilyen kackás bajsza van, bazzeg. Onnan lehet tudni, hogy biztos, hogy magyar. You're right there, laddie. Oh, you should have seen him. He went as red as a cardinal's hat. Oh. Hey, servant, bring some wine. Me? No, I'm not a servant. Oh, I know. Old Serene is saving supplies for the wedding later. But you didn't need to bother your wee head about that. Look, I'm not from here. Oh. I didn't give a fuck what you pray. You speak our language, do you not? Well, Yurko, seems to me this fella doesn't know how to behave toward his betters. The old man's hired hands are lacking in manners. We'll soon fix that. Yeah, fuck that. Fuck you. Fucking bastard. Wanker! Why did you do that? Na? He won't get me. Yeah, fuck that. Fuck her! Come on. Ez az, sikerült legyőzni. What do you think's going on, Grandad? I'm teaching your people here how we do things. Grandad? Why, Grandad? An old captain like you probably still remember the flood. Emlékszik még az árvízre.
Na. Az élet csodaszép, egy múló pillanat. Na. Tisztességes válasz az, hogy elfogadod és életben hagyod. Aha, persze. Tisztességes válasz az, hogy nem is kellett volna velem harcolnia. I remember all sorts of things, like you, when you were a little nipper running around here bare arse, with a ribbon in your hair, screaming out how you was Princess Sophie. Poor lad, hadn't a moment's peace from his big sisters. What about that way? Who in God's name are you? Henry. The Takoff blacksmith sent me. Radovan. Blacksmith, eh? Then you'll have some explaining to do. Come along and never mind that fool Yurko. Young Samin's getting married, so we has to put up with his kin from Arabia. We'll be needing a dozen geese. And I must tell Vashek to get 3 pigs ready for slaughter. And the carters will have to be sent to Yechin to get at least a peck of poppy seed for cakes. And gingerbread spices. Oh, and wine, too. It's almost all gone. What we bought only last week. Enter! Sorry to intrude, sir. This is Henry, blacksmith Radovan's hand. Oh, excellent. Dorothy, leave us now. Just make sure that there's plenty of everything so long as it doesn't cost too much. But, sir... Not another word! Leave us! So Radovan sent you alone. Who's going to unload it all? It's a whole cartload. Yeah, Radovan sent me, sir, but not with the goods. The thing is, he's missing his cart, along with the carter in his hands. Azt nem értem, ebből a sisakból hogy lát ki egyébként? Nem azt mondom, hogy rosszabb, mint a másik, hát azért annál kevés van rosszabb. De azért... Nem nagy a látómezeje, kevés, kedves Harrynek. De tetszik ez a zászlót a legtetején, nem tudom mi az. What about Henry here, sir? What about him? We could use an extra pair of hands. You know how my shoulder's acting up. Yurko is shit-faced, and your son... The older has work to do. All right, take Henry with you if you want. Just so long as he doesn't slow us down. Thank you, sir. So, lad, you're going with us. I hope you're happy about it. Yeah. I'll be glad to help you. Oh,
You reckon we can't manage on our own? No. That's not how I meant it. Take it easy, son. I'm only yanking your pizzle. By the way, the fellas at the gate say you came here on foot. Yeah, I did. Christ above. And how are you going to ride with us? On the back of my saddle? You're a bit big for that, ain't ya? Na. Meg is lenne a kávé. Venni kell majd kávétejszént. Couldn't I borrow one of your horses? Aye. And then we'd never see hide nor hair of you, nor the animal again. We don't lend horses. But you're in luck. Our groom brought in a grey nag not long ago. Tell him you've got to ride out with us, and he'll give it to you for a decent price. All right. Thanks. Well, that should be that. Unless you've got any more questions. Actually, there is something I'd like to ask about. I'd like to go and see that wedding. Wouldn't we all, lad? And what would you do there? Well, I heard Lord von Berghoff will be at the wedding, and I need to speak with him. Son, I don't know if you're serious or yanking my pizzle. Anyway, you're Radovan's hand, ain't ya? He'll be coming to the wedding. He's making a wedding gift for the groom. Stick with him, and maybe he'll take you with him. We should probably get going. My thoughts exactly. Off to the courtyard then. Hey, van itt ló, bazd meg, csak hülye pénisz voltam, és nem használtuk. Valakinek van itt egy lova. Már nem merek kédni tüzelni. Ki mit mondott, hogy kinek van lova? Még egyszer. Nem te? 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 Valaki neki van itt lova, azt mondta. Don't get ideas. I wasn't at my best. But I'm not gonna scrap with you again. Azt mondta, hogy lehet lovat venni, bazdmeg valakinél. Márpedig ezt mondta. Get moving, son. We have to get going.
Veled? My God, lad. Why are you covered in blood? Várjál. Lehet venni normális áron lovat is? Mondjuk várjál, hogy gondolkozzak egy kicsit. Várjál. Totál nem kell. Olcsóló. Olcsóló. Well, I sell quite a few horses here, but by the looks of you, you must be talking about that grey nag, eh? But all she's good for are sausages. That old bitch won't let anybody touch her. I was already suspicious when that traveller sold her to me. He said he found her running about near the Rock Tower Pond. Grey, old, that's where we were ambushed. That's my horse. That's Pebbles. What do you mean, yours? I bought it fair and square. I admit, it was only for a few groschen from some, but that horse is not branded, so it belongs to me now. Fine. I'll buy her from you then. That's more like it. That's a good price for Pebbles. Here are your groschen. Good, good. I trust you'll be satisfied. I'll get the horse ready for you and teach you to call him over. Eljöttük a régi lovat, és akkor mi lesz heringgel? Csá! Ismerős vagy egyébként. Mi van heringgel? Hering az akkor nem lesz? Nincs semmilyen szerencsétlennek. Várjál, lehet, hogy a lovasznál lehet. Várjál, de álljunk meg. Figyelj, bár mondjuk nem olyan fontos egyébként. What do you have for sale? Sarkantyúnk van? Van. Valami ilyen izét tegyünk már rá még. Élet a nyerekben az, oké? Mi mehetne a lóra? Ez kell nekünk, igen, patkó. Normál nyereg. Katonai. Az még egyelőre nem kell, majd amikor majd már urak leszünk, majd akkor lesz ilyenünk, jó? Egyelőre örüljünk neki, hogy van valami. Mi ez heringgel akkor? Most komolyan kérdezem. Milyen nyereg van rajta? Milyen nyereg? Rossz minőségű bőrből. 370-et bír. Milyen ez a ló? Várjál már egy kicsit. Mindjárt mehetünk. Nyugalom. Hol a paci? Hol a paci? Azonnal mehetünk. Ja, itt vagy. Nem láttalak, bocsáss meg. Tényleg nem sokat ér. Szegény. Jó, semmi baj. Mehetünk? Ja? Legalább nem talpasként kell mennünk. Mehetünk, uram! All right. Stay close to us and don't go wandering off. As you say, sir.
Ez hülye, bazd meg az aló. Nem normális kedves pubes. Értem én pubes, csak... Jó, meg vagyunk. Minden rendben. Nincsen baj. Very good, Captain. What do you think about it, Captain? I know you told me not to jump to any conclusions, sir, but I can't help myself. Someone's running rampant around here, sir. I know who's running rampant. Yurko in the cellar. We're out of wine again. I knew this wedding wouldn't be cheap, but I'm bleeding like a stuck pig. And the bailiff, the bride's father, you'd get more blood out of a stone than coin out of him. And then he behaves like I shit golden eggs just because I'm a noble. Even though he's got more coin than me. Such are the times, sir. But that Yurko, he's going too far. You know how those Moravians are. It's in his blood. Aye, I noticed. But they're getting too much to handle. Him and his cronies. They started on young Henry as soon as he set foot on the courtyard. What? Is that true, Henry? It was nothing. Just a bit of a friendly brawl. They clearly had a skinful. I can understand it. Well, I've sure as hell got no understanding for it. I hope they didn't hurt you. Young Henry here gave Yurko a nice hammering. Oh, that's no surprise. The fella can hardly stand upright most of the time. You'd have to get up early to catch them somewhere. But they weren't that drunk as to give Henry an easy fight. Look here, lad. If you're such a champion, I'm sure you'd accept the challenge of an old man like myself. It would be an honor, sir. Excellent. Not afraid, eh? That's what I like to see. There's an abandoned pen along the path a bit. We'll stop off there and see what you're made of. All right, sir. If you'll excuse me, I'll explain some things to the youngster here first. Wouldn't want no accidents happening. Igen. De nem most, majd akkor? Jó van. Hál' Istennek nem talpasként megyünk utánuk. Ezt se hiszem, bazd meg. Az előző végigjátszásunk ehhez képest egy annyira tirpák végigjátszás volt, hallad? Édes jó Istenem. Nem is értem magam, bazd meg. Gazdagok vagyunk, bazd meg, van 7800 pénzünk, majdnem full felszerelésünk van. Igen, csak sok perkünk már jól áll. Jó, ez jöhet. Harc, nem. Készségek. Gyártás. Igen. Edzett acél. Aha. Nem. Nem. Edzett acél, ez jó. So, we're here. Gnarly, tell the youngster here what's what. Ne kellett volna fürödnünk, na mindegy. Ja, itt fogunk küzdeni? Jaj, bazd meg, nem mondod. Igen? Jézus Máriám. Fürödjünk le most, utána úgyis le kell fürödni.
Igen. All right, son. You're going to fight Lord Samine. It'll be an honorable fight, so you Igen. act accordingly. Hold on a mo. I'll give you some gear for it. That won't be necessary. I've got all I need. Well, all right, but it never hurts to have something in reserve. You can have my cudgel. It might be just a stick, but it's my stick, so careful with it. Thank you, Captain. Save the thanks and get your arse into the pen. Egy bottal. Várjál. Jó. Botoljunk akkor. Botozzunk akkor egy jót. Pici-pici pihenő. Csak nagy elbotoljunk. F5. Nyugi öreg. Még itt azért nem sietünk annyira, jó? Nagyon jó. Na. All right, let's do it. Nem! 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 So, young'un, are you ready? All right, let's do it. Jesus, I'm hit. Too slow. Fuck that. I'm all yours. Oh, fucking hell. Oh, no you don't. No chance. Az anyád! That's a lot of blood. This should stop it. Na? What do you say, son? You really gave me the runaround. I'm no spring chicken, but I'm as spry as ever. God's truth, sir. You didn't disgrace yourself, but I can see the young un has spirit. Anyways, you can keep that old junk, Henry. Even my cudgel. But take care of the old fella. He might be just a piece of wood, but he saved my arse more than once. I will, Captain. And since you won, I've got something else for you as well. No! Isn't that a bit too much, Gnarly? Sir, my left shoulder's fucked anyway. I can't carry no shield. True enough. Thank you. Két öreg, ez kész. Ja. Igen, pajzs.
rosszabb, mint az enyém. Úgyhogy marad ez. Na de megnyertük, megnyertük! Megnyertük. Ez fontos. Mehetünk? Oké. Okay. Ez az. Erről van szó. Az vagy csak ezután jön a kartkészítés. I call it the art of not getting skewered as soon as you step foot outside the village. But do come, Henry. We've got a nice arena in Sameen. It ain't no abandoned pig pen. You can't always choose your battleground, Gnarly. Whether it's a pig pen or an arena in Karlstein, it's the performance that counts. And while we're on the subject, where are you from, lad? It's clear you're not from Trotsky. I'm from Silver Skalitz, sir. Aha! Now I understand why you're here. You're not the first one to flee here from the war. I don't flee from a fight, sir. I have work here, and a lot of scores to settle. You want to get revenge for what happened back home? That usually doesn't end well. You'd be better advised to find yourself a well-built girl, build a cottage, and visit the church and the tavern in turn. There's no helping the dead anyway. That's nice advice, sir. Only women will tie you down, lad. Better to go and see a bit of the world. You're doing the right thing. Watch where you're going. Oly csodás az életi. Aha. Igen. Igen. So, we're in Troskowitz. What now, sir? Should I go to the bailiff and ask if he might have seen someone? Well, that makes sense. But the young fella here should do it. If the bailiff sees you, he'll guess I'm in the village and come and bother me. And I'm really not in the mood today for any bombardment of complaints. I understand, sir. All right, Henry. Run along to the house and inquire about that wagon. And Henry, not a word about me. Are we clear? As you wish, sir. Mentés. Master Bailiff, can I ask you about something? Ask away, by all means. Wait now, aren't you that lad who's helping Radovan in the forge? Yeah, that's me. I heard his hired hands went missing. Yeah, that's exactly why I'm here. Ah, I was thinking they were driving awful fast with that cart. You saw them? I did, a few days back. They raced through the village in the early evening so fast, they were dropping sacks of charcoal. Where were they headed? Towards the east, to Apollonia on the road to Yichin. Mm-hmm. And you're looking for them? I am indeed. I'm glad to hear it. I heard there were goods for Semine on that cart, and I can do without that kind of trouble now, on account of the wedding. Ő a lányapja. It seems you have a lot of concerns with that wedding, Master Bailiff. Of course I do.
I'm the father of the Igen, bride after emlékszem már. all. Although not everyone sees eye to eye with me. Lord Semin would be happier if I paid all the bills and left all the decisions up to him. Who's invited, what there'll be to eat and drink, entertainment, everything. It's not like I have a burning desire to deal with it. But if I'm going to pay for it... I understand. But isn't it just that the groom's family is more concerned about these things? That's not it. I'll tell you what it is. It's because Lord Semin is a noble and I'm just a commoner. Only I've got coin. While he's trying to keep the wolf from the door in that piddling estate of his. You're right, Master Bailiff. Don't worry, though. People will find out you spared no expense for your daughter's wedding. Let's hope. More like that old miser will go around saying the opposite and put me to shame. I don't think Lord Semin would do that. That'll be all. Thanks. Jó. Most ne lopjunk. Egyszer menjünk. F-et. Well then, young man, how did it go? They were spotted here, sir. Going to the east, towards Apollonia. So to Yitchin? The bastards. And what about my goods? Oh, they were driving so fast. It was Miért vagyok véres? The thieving scum. Külön kell megmosni minden ruhát? To Yitchin. Sir, I can send a message to the Yitchin captain of the guard. Lehet Oh, it'll egyébként. take too long. We'll go and get them ourselves. Won't you be missing preparation? Hülye vagyok, lehet, hogy minden ruhát külön kell megmosni. I will. Praise Lord Jesus Christ. I have to choose between... Na gyere szépségem. Besides, there's a nice inn along the way, the Three Cats. We can spend the night there. I remember that place, but I'm not sure, sir, if they'll let the two of us set foot inside the door. What a... Oh, gnarly, that was 15 summers ago. God knows if the place is even still standing. True. Still, we'd better keep our eyes peeled. They might not have gone to Yitchin. They could have turned off somewhere. Or something could have happened. They might have been ambushed, maybe. Will you give over with that? I'll bet my... Mit csinálsz, öreg? More likely we'll find them boozing at the Three Cats. That'd surely be the best outcome, if that old dive is still standing. Let's go then. Ilyes vagyok. Szállított süger. Nagyon jó. Most még a temetőhöz. Megtegyük a nyomokat. A temetőhöz még beszélünk még, hogy 3-szor, bazd meg. Which way now? While you're praying to the patron saint of lost things, go and have a look along the road, gnarly. And you, Henry, have a look to the left. All right, sir. But don't forget, my eyesight ain't what it used to be. Well, that's what we have the youngster for, isn't it? There you go. Jó, na. Igen, na itt... Igen. Nagyjából tudjuk, mit keressünk. Azt.
charcoal. That could have fallen off the cart. Ja. Found anything, lad? There's a sack of charcoal lying in the ditch to the left of the road. The bailiff said they were driving like the devil, so maybe it fell from the cart. Oh, that makes sense. To the left it is then. Gnarly! Back here! Na, végre nem rám kell várni. Fussá, öreg, fussá! Gyerünk, gyerünk! Érjünk rá. Getting close. I can feel it in my bones, sir. You'll have the car back in no time. Just hope we find the horses too. Yarmilka here ain't the youngest. Én mind a kettőket tudom követni? A nobleman. Ja. We ain't ever had such a spectacle. Két öregényként, ez nagyon nagy formák. The lords in this country have all gone to the dogs. Every lowborn with a bit of coin builds a house in Kuttenberg while we live in squalor. Why do you reckon that is, lad? It's not my place to talk of such things, sir. You see, Gnarly? At least the lad knows his place and the order of the world. Or he's afraid to speak his mind, sir. None of this would be happening if we had a king. And I mean a real one, not Wenceslas or Sigismund. Oh, anywhere that's not ruled by a strong hand, all sorts of things go wrong. Especially when you've got Moravian relatives eating you out of house and home. És van igazság. Ebben is van igazság. Mint oly sok mindenben. Dü-dü-dü-dü-dü. No. Oh, hold up. This is strange. I don't see any cart tracks. What do you reckon, Gnarly? I'm blind as a mole, sir. But it's all peculiar right enough. Where the hell could that cart have vanished to? Well, that's just it. They had nowhere to turn off. I'll look up the road a bit. And you, Henry, have a look back along the road. Maybe it fell in a ditch somewhere. Who knows? Very well, sir. Du-du-du. Du-du-du. Nézd már, itt van a szeker. Nem ez az. Du-du-du. Hey! I found the blacksmith's cart! Come here! Arra be! Well, now, here we have it. The blacksmith's cart. Someone went to a lot of trouble to hide it from the road. Of course, the goods are gone. The bastards hauled it off to the rocks. That's clear. Well, we can't let them get away with it. We'll carry on. But on Mennyit tudsz nálunk? Majd útolnunk kell, nem most. Engedjük az öregeket előre, na. Told you, they got ambushed by them bastards that's on the rampage around here, sir. Oh, be quiet. Still can't be sure of anything. Ah, Apollonia. I spent a lot of time running around here as a young lad. Oh, not me. This place always gave me the shivers. God's truth, I ain't got only good memories of it. One time,
Got my legs stuck in a crevice a bit further on. Trapped there all night I was, shitting myself with fear. It wasn't till morning that the folk from the fortress found me. The whole of Sameen was out looking for me. See, at least you came here as a kid. It still gives me the creeps here. Why is that, sir? It's just some rocks, ain't it? You'd sing a different tune if you'd had the rope maker's wife as a nanny when you were little. Now she had some tales about this headless horses, goblins, and white ladies. Every night we'd gather by the hearth. The old woman would sit at her spinning wheel telling stories. I'll tell you, Captain, there isn't much I'm afraid of. But when that blind old crone was croaking her tales of devils and holes to hell, with the fire crackling and the wind Mentés, nagyon fontos. whirring of the spinning wheel. Wait a moment. Do you hear that? I do. There's somebody there, sure enough. Let's get closer. Have you forgotten I was ordained, you ignoramus? For fuck's sake, you would never... What do we do now? I heard more than two voices. I used to clamber around here as a young lad. The girls from Slatico used to come make a fire here and jump over it. And so's their underwear wouldn't catch fire. Sometimes they'd take it off. That's nice, Gnarly, but I don't think it's scantily clad maidens we'll be running into here. So what's that got to do with anything? Well, there's a nice view into the gorge from up there. We only have to go back a bit, and we can get up there nicely. Right. Henry, what are you waiting for? This is just the kind of thing we took you along for. Sure, sir. With a bit of luck, there might be some girls there too. I could do without girls with voices like that. Now get going. Igenis, uram. You really saw that? I'm not kidding. Honza, tell him I'm not having him on. You saw it too. True. He ain't yanking your fizzle. I saw it with my Oké, és innen kéne fedezzek. Múltkor ezt elkurtam, nem erre jöttem. Milyen jó, hogy elkezdtük újra ezt a játékot, mi? So how's it look, Sonny? How many? I saw 3. And they don't look like Radovan's hands. And what about my goods? I didn't see them. It looked more like a patrol. I reckon there might be more of them hereabouts. Seems we can't avoid a fight. I hope you're ready, Henry. Sure am, sir. I wouldn't worry about Henry, sir. He showed us mettle and training. So, how are we gonna do it? Do you just want to charge them, sir? What else do you suggest? Someone could go back up top and try to take one of them down with an arrow before we charge them. There's a good view of the camp from up there. Good idea, Henry. And I see you're equipped for it too. Climb up top, and as soon as you shoot the first time, we'll charge them. And make sure you don't hit one of us. Right you are, Captain. Jó. Mentés itt. Have you forgotten I was ordained, you ignoramus? For fuck's sake, you was never ordained, Honza. I was. Stumble did it. In the forest chapel by Bodira. Are you yanking my pizzle? What horse and... Nem arról volt szó, hogy akkor jönnek, amikor lövök. Öreg. Nem arról volt szó, hogy... Haló. Nem, eddig biztosan nem jó váljam.
Ez így bugos lesz, ez így nem lesz jó. Nem, múltkor jól csináltam akkor. Szóval, hogy ebből az irányba kell menni. Hiába adom le a lövést onnan. Fucking cons, you'll die! You could have cut butter with that, shithead! Take that! I'll rip you! Igen. Körömvirág, alma. Ennyi. Hajrá! Oké, jobban arcoltatok. Csak mondom, múltkor kicsit jobban arcoltatok. Lófasz nincs náluk. Ez jöhet. Szállított menta. Oké, mehetünk. Mindent elviszünk. Aha. Mindent elviszek. Jó. Oh, this day took it out of me, and no mistake. And it ain't over yet, sir. Yours ain't here. And none of them bastards look like the blacksmith's hands. Am I right, Henry? Hard to say. I've never actually seen them. But I don't think it was them. Me neither. But right past that peak is another good camping spot. Ja, voltunk is egyébként. Körbejártunk ott. We might have just run into them bandits by chance. Yeah, well, you were right, as always. Let's go, then. You ready, Henry? I am. Let's go. I thought we had everything clear, Fencer. You tried to fuck with me, so until we ride out, you're gonna stick right there and keep your mouth shut. We did everything you asked. We got the blacksmith cart and the goods. Horse shit. You tried to fuck me. That bastard cousin of yours owned up to it. It was his idea. I wanted nothing to do with it. Makes no difference to me, Venser. Vouch for the crooked fucker. So now, it's on you. Actually, you could consider yourself lucky. If you hadn't saved my ass that time in Colleen, I'd have goat ear skin you alive. Bastards. You can't trust anyone in these parts. Get ready, Gnarly. We are going to parley. Like that time with the Johnny, sir? Yes, exactly. Only there was more of us that time, and less of them. Oh, don't worry, there won't be a problem. They're just common thieves. Besides, I'll take young Henry with me. And if they're still feeling brave, you get to try out that new plaything of yours. Gentlemen, I'm obliged to you for looking after my goods,
But I'll take them back now. Just hand them over and I'll let you go. Oh, you must be from Samin, sir. Well, of course you can have everything back. As long as you ask nicely, eh? Well, how about we do things differently? You lay down your Komolyan fel van szerelve. and we can all have a nice little chat. I mean, I don't intend to go murdering local lords. I just want your coin. Very noble of you, sir. What are you gaping at? At them! I'll show you. Hammer them, men! I'll rip your arsehole. You won't get me. At him! He's got no chance alone! Take that. Another one. Yeah, don't spare him. Nice strike. Ezt nem tudom, olyan csináltam. I'll smash your face. This has been going on. Beakadtam. You let him on nicely. Here's the last one. Oh, sucker. They got what they deserved, the fuckers. Oh, Henry, that's a lot hey, of blood. Henry, are you listening? Stop it. Come here. What now? One of them bastards fled into the rocks. Chase him down and bring him back. Did you see which way he went? No, I had other things on my hands. Besides, you're the one who's supposed to keep watch. I'll go and track him then. Great, hurry. Oké, itt elmentem. Igen. Merre? Arra. Jó felé megyek egyáltalán? Igen. Itt F5. Nem. Nem. Szervuszkedés, Erik, Ed, üdvözöllek. Hova péniszembe megyünk? Hol van ez a szerencsétlen? Úgy emlékeztem, hogy itt van. Akkor tévedek.
Csá! Beszélgessünk kicsit. I've got you now, Venser. You've nowhere to run to. Yield. Well, why the fuck would I? It's just you against me. Besides, if I do yield, it's the rope for me anyway. Who knows what they'll do to you? You might just get a whipping. For robbing Semine, that old miser. He'll have me strung up from the nearest tree. I'd be better off jumping off the cliff. If I were in your shoes, I think I'd go for the rope. Falling to your death can be real nasty. How would you know? Have you tried it? Although, to come up with something that stupid, you must have fallen on your head. Well, come what may. Anything can happen. Maybe you'll get out of it somehow. Sure, I'll get out of it. Bollocks. And I don't have to be the one who falls off the cliff. So no. I'm not going with you. You won't yield? I told you. No. All right. I was hoping for a peaceful end to it. But if that's how you want it... Pray for a quick death, you bastard! No, you don't! Fuck you! Mint mondottam, volt. Úgyse kell. Go fuck yourself! Ököl arcolni már, úgyhogy nem kell fejleszteni. I'll break your bones! Go fuck yourself! Essém össze, bazd meg! Elég kemény vagy, bazd meg! Meg kell adni. Mennyi kemény neked? Kurva anyád. Én megpróbáltam izével. Te kemény vagy, bazd meg. A kurva életbe. Jézus Máriám, mi ez az ember? Komolyan, mi ez az ember, bazd meg? Hát mennyit üssem? Azt a kurva élet. Mennyit kellett ütnöm? One-on-one, yeah. But it must be clear to you that you're no match for me. Even if the noose is waiting for you. It's still a more pleasant death than getting your head smashed in with a rock. And believe me, I'll do it if there's no other way.
Fuck. All right. I'll come with you. But you'll put a word. Na bazd meg. I might. As long as you don't try anything. Promise me. I won't promise you anything. Now come on. I've got a prisoner. Bazd meg. Excellent. It all worked out quite well in the end. Gnarly will take care of this scum. What about Gules? He caught a few good hits, but he's alive. We'll take him with us. I need to have a strong word with him. You did a good job, youngster. You've got heart. And so you don't say I had you clamoring over these rocks for nothing. Here's something for you. Na, mit kapok? Don't thank me, you deserved it. And now, let's get that accursed cart back to Samin. Want to ride? We'll go via Troskovitz. We can drop you off there, and you won't have far to Tarkov. You ought to report back to Radovan as soon as possible about what happened with these hands. Could you wait a while? I'd better just check that I haven't lost anything while running around here. All right, but make it quick. I was happy to get out of Samin for a while, but now I'm looking forward to being back at my own fireside. Nagyon jó. Gyorsan még tudunk lootolni. Tudtuk beszélni vele. Még a 400-asnak is örülünk. Azért. Jó. Az nem kell. Pénz. Kocka. Jó, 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 jó. Nem tudjuk, nem kell engedni. Ez valami nehéz zártörés. Mindjárt visszük. Itt voltunk már annól. Ja persze, itt voltunk. Nem, egyszer elvittünk egy adag cuccot, csak mondom. Szállított menta. Jó, mehetünk. Is that offer of a ride still open? Sure, if you want. A ride would be great. My legs are sore. Wait till you're my age. Well, let's get going. Nagyon jó. Ne kimenni egy ízére nehéz lett volna. Magára az útra. So, you wanted to steal the cart for yourselves, but you still got caught? I didn't want to steal anything. That was Venser. It was your idea. What the fuck are you talking about, blaming Venser? You really are right. If you hadn't gone around the rocks, you could easily have got away. But I've got a big heart, so I sent the lads to give you a hand. I told Francie it wasn't a good idea to nick it. Végig ez ment, így van. Hát nem ez, mert nem mindig a szekérben ültünk, hanem volt különböző küldetések, kedvesed. Például megöltük a cigánycsajt. Többek között. Nem volt másik játék. Tudom, úgy volt, hogy lesz izédeztem. Nem. Egész jó nézőtábor volt idáig, úgyhogy... nem éreztem úgy, hogy kell. Hát van miért. Igen. With you? Hard to say. We'll see what kind of mood Lord Samin's in. But with the wedding and all,
I wouldn't get my hopes up. But I didn't do anything. It was all Venser. Shut the fuck up, Francie! I'm innocent. I swear on my mom's soul. Is that supposed to soften my heart? Every man she cursed, I dragged to the gallows, swore on his mother. Nobody with anything. Én paciont fogták be oda előre? Nézd már. Igen. Pacekot, bazd meg. You should be ashamed of yourself. Captain's right. Only the lowest of the low swear. That's right! You always were a piece of shit, Francie. No scruples. Well, ain't it grand to have you here to explain everything? Now shut your gobs, the three of you. Don't want you poisoning the... Na jó van, én itt kiszállok. Köszöntöm a lehetőséget. Ennél jobb helyen most nem tudtam volna kiszállni. I'd like to report an ambush. Some scoundrels attacked my lord's retinue and killed our men. That's a serious matter. Where is your lord? Well, he left. I don't understand why he's not lodging a complaint himself. And why not directly at the castle? He has that right as a lord. It's a long story. My lord got very angry and then went missing. Sorry, fella, but I'm not sure whether you're making it up or lying to me. But if you were telling the truth, why don't you bring your lord here and we can talk it all over calmly? I'm sorry, but until then, I've got more important things to do. Világos. Jó, menjünk a boltba. Mosakodjunk le. Azt hittem, hogy itt van mosakodóhely. Ott van mosakodóhely. Hajrá! Ez alapban tiszta, ugye? Oké. What are you doing here? Jó, már bazd meg, csak megnéztem az ajtót, a kurva anyád. Faszom. Ezt a értelmetlen agresszivitást még mindig nem értem, bazd meg. Megközelítettem azt a hülye ajtót, bazd meg. Ugyan már. Jaj, bazd meg. Azon gondolkozom, hogy fölmehetnénk a izéhez. Menjünk fel a Kovácshoz. Úgyis onnan jön a következő küldetés. És ott tudunk aludni is. Nagyon jó. Nagyon jó. Szia, kutya! feel quite hungry. Van mézem. Meg pár dolgom. Méz. Sör. Nagyon jó. Nagyon-nagyon jó. Nem akartam leülni. Mennyi az idő? Aludjunk.
Hát így nagyjából idáig. Olvasunk egyet. Elfoglaltak a helyemet, bazd meg. Jó, akkor ide ülök le. Könyvek. Élet a nyerekben. Olvassál. Most már van miért. Perkpontok, nézzük, 5 is van. Főszint. Nehéz fegyverekben fejlődünk jobban. Nagyon jó. Beszéd. Ezüst nyelv. Nem, mesterség bizbassza. Képzettségek, tudomány. Szabad művészetek. Szabad művészetek, az jó. Tolvajlás. Igen, ez kell. Szerszámester is jó. Még van egy pontom. Nehéz fegyverek, nagyon jó. Cél a csonkítás. Nem. Jó, ezt kérem szépen. Nagyon sebzést okozunk. Nagyon jó. Mentés. Beszélnünk kell a Kováccsal. Job done. The cart was found and driven to Lord Semin's courtyard. Whew. That's a relief. And what happened to that pair of idiots? It turned out they tried to rob you. Oh. They did they? Aye. They plotted with some robber baron called Gules and brought the cart to him. The bastards. I should have realized they were a bit too keen on work. And how did you get the cart back? I went to Semin, and they were wondering there too where the wagon got to. So we rode out to look for it. Me, Lord Semin, and his captain, Gnarly. Well, God's nails. And the three of you tracked them Ja, down. egy egész bandát. That's right. They were hiding in Apollonia, along with the carts and the goods. Indeed. Where else? The bastards. And what about my hands? I'm not sure. Lord Semin took them and Gules to his courtyard. We'll see how he deals with them. I know what to do with them. Now, don't worry. I don't think Lord Semin will let them No. off lightly. Anyway, the main thing is the car turned up. I'd be in a right mess if it didn't. No doubt. And you've earned a 3, 2, 1. I've got just the thing for you. Some mercenary once had his cuirass repaired here, but never came back for it. No. Who knows what happened to him? So now it's yours. It's been through a bit, but it'll still serve for a while. Bízom benne, hogy jó is lesz. Come in handy. And have you got another? Egészség. Na, jobbunk van már.
És ezt nem mondjuk el, hogy tőle van. Well, young Semyon is marrying her, isn't he? Why would I have my eye on her? Don't pretend. A statue of a saint would have his eye on her. Looks ain't everything, though. She's got such a sharp tongue on her. I almost feel sorry for young Semyon. And how about you, lad? Have you got some lass waiting in Sassa? What does all this have to do with smithing, Radovan? What? Can't I chat about women with my apprentice? Ah, you're right, though. Let's get down to business. Old Semyon wants a special sword forged for his son's wedding. Igen. Excellent. So what are we waiting for? Should we get to work? Hold your horses. It can't be any old steel. This has to be a first-class job. A blade of first-class steel? That's right. And that's just the problem. Igen. I see. God's nails. You really know your stuff, and you're right. We don't have to... Relax, lad. There's this old hermit. But who's old and sick? God's nails. Let me finish talking. The word is, he was fighting heathens, and folks say, from the description... Welded Spanish steel? See now? Naturally. Igen, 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 igen. What a strange... Jó. Right. In return... Megpróbálj megtalálni egyből a kardot. Nem tudom, hogy sikerülni fog-e. De igazából megpróbálhatjuk. Nem járjuk körbe, elássuk a minden hülyességet, hanem egyszerűen megpróbáljuk megtalálni a sírt. Szerintem most már meg lehet. Megpróbáljuk, jó? Lehet, hogy nem lehet. De megpróbáljuk. Fuck! I'll kill you! Someone! Help! Az anyátok, úristen. Mi a fasz? Jézus Máriám! Hello. I've been waiting for you. A kurva életbe. Show what you're made of. Bad luck. Ja, azzal tudod, mi a probléma. Nem a harci felszerelés van rajtunk, bazd meg, azért adunk meg egyszerre. Magamnak köszönhetem. Mindegy, semmi baj. Csá! F5. Elővesz. Igen. Gyere. Hey, fuck that. Go fuck yourself. Még valaki? Könnyebben megy így egy kicsit. Nem? Hogy látjátok?
Jó. Igaz, más nincs nálad. Jó. Kicsit így jobban ment, azt hiszem. Mehetünk tovább. És kimondottan örülök aznak, hogy lovan vagyunk. Kicsit gyorsabb és jobb. Túlmentünk? Nem. Abba az irányba kell mennünk. Mentés. Tü. Igazából, hogyha jobb oldalt látjuk hát, megpróbálhatunk eljutni a izéig, a rejtek helyig egyébként. Megnézni, mi van most ott. Mert ugye a fekete csávó van ott, a izé, nem az, aki ott volt. Akkor tiszta az ügy, akkor mehetünk a temetőbe. Mennünk kell még. Ezen át kell menni. Igen. És akkor itt meg is állhat. X. És akkor itt föl kell mennünk, azt hiszem. És itt erre át, ugye? Így. Azért tévedek. Nem. Föl kell menni, és le kell jönni. Itt föl. Igen, és itt erre. Igen. De nem jutunk föl máshogy. Itt már ő van. Ez a remete. Radovan, the blacksmith from Takov, sent me. And what's that got to do with me? Clear off! Equam memento rebus in arduis severimentum. Get out before you come.